Holttest király ismét emelt a vámon. Ez nem sok jót jelent. Néked. Bezzeg azt nem találtam meg, hogy a rohadt mókusok páncélozó konvojokat támadnak meg az erdőben. Holttest király megint emelt a vámon. Ez nem sok jót jelent. Üdv néked. Júj, kicsit hangos volt a zene. Ajajaj. Holttest király. A kurva életbe. Wow! Wow, we! Hello! Hello! Sok szeretettel köszöntelek titeket a vasárnap esti élőadáson. Hello, hello! Hogy vagytok, kedves, nagyon kedves srácok? Hogy vagytok? Hogy vagytok? Hogy vagytok? Remélem mindenki jól van, és mindenki jól érzi magát. Wow! Az túlzás mondani, hogy meggyógyultam, de ezerszer jobban vagyok, mint aznap, amikor kiírtam, hogy buta megfázás. Épp Hellboyt olvastál? Pokolfiú olvasás. Jó estét, drágáim, a chatben. Jaj, de kedves köszöntés, ez igen. Wow, új, kedves lányok, kedves srácok. Hogy érzi magát mindenki? Hello? Hello? Sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Hello, hello. Nem tudom, hogy látjátok-e, hogy miféle fajta újdonság van itt az élőadásban. Az elmúlt 2 élőadás során voltak olyan problémák sajnos, hogy voltak kis, rövid pár másodperces, max fél perces jelenetek, amiket vagy ki kellett volna vágnom a YouTube szerkesztőnek hála, vagy le kellett volna némítanom őket azért, hogy az élőadásnak a visszanézhető verziója valamennyire bevételkereső képes maradjon. Viszont emiatt az élőadás chatjét abszolút megsemmisült és nem lehetett visszaolvasni, szóval ezzel most megoldjuk a problémát. Szóval kitettelek titeket oda a jobb alsó sorokba, hogy tök mindegy, mi történik a YouTube-nak az élőadás visszajátszásával. Itt mellettem újra lehet olvasni mindig. I have a firm belief that nothing will scare you this time either. You think so, Steph? Welcome to the stream, Steph. How are you? It's good to see you here. Már megint nevet változtatás. Sőt, Lajoska. Lajos, képzeld el, Roderick most már az erdőben ordibál a mókusokkal is. Max, köszönöm szépen, hogy 5 hónapja ismét kedves ember vagy. Köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. És bízom benne, hogy az új felolvasó összekapja előbb-utóbb magát. Ugyanis, ezt még nem hallottátok, de Briant kirúgtam. És helyette 2 új felolvasó hangot vettem fel, akik magyarok, szóval kíváncsi vagyok, mennyire lesz cringe, hogy felolvassák a változatos neveket és üzeneteket. I'm good, just cooking some food, will be beloved entertainment for the evening. Cool. What kind of food are you cooking, my man? Dávid, köszönöm szépen, hogy 22 hónapja tag vagy, és azt hiszed, hogy bármit is jelentsen ez. Neri, Brian. Vagy Brian mostanában kibaszott lusta volt, szóval megérdemelte. Rongyos Gárdista, 20 hónapja kedves ember, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Milyen Lajoska. Ezen olvasd a chatet, ami ott van. ami ott van ezen. Lajoska, fajtalan Lajoska. Lajos? Kinek ott töké olajoska? A munkahelyemen is valaki nem valaki, de az egyik kolléganő behozta napközben a kutyáját, aki Lajos. Ez a neve Lajos. És amikor behozta, akkor csak hallottuk a háttérből, valaki mondja, hogy Lajos! És a mellettem lévő kolléganő hangosan megkérdezte, hogy milyen Lajos, és én reflexből rávágtam hangosan, kinek a faszava Lajos, aztán égett a fejem. Yikes! De az meg a másik, hogy akárhányszor megérkezik a Lajos, és köszönnek neki, hogy szia Lajos! Tartom vissza magamat, hogy reflexből rámondjam, hogy szia bazd meg! Kutyáidat sétáltatod. An overthinker, hello and welcome to the chat, overthinker. Welcome, I can't wait for your new game to arrive. How are you doing? Steph, the same thing as always. It's either burgers, pasta or noodles, and today is pasta day. I'm saving money. Oh, I see, but take care of yourself, Steph, please. A worried, how the hell should I say this in English? Anyway, you know it. Just take care of yourself and don't eat too much cheap food. That will fuck you up and
I don't want that. Tangia overlay. Oh. Oh. Valaki már most nyomott egyet, ha jól láttam. Egy darab Tangiát. Wow. Wow. Flashbang the Streamer. Igen, Max. Látom, hogy nem bírtál magaddal, viszont nem értem, hogy ennek a szarnak most miért nem volt hangja. Egy pillantás, ezt ki kell vizsgálnom. Miért nem volt a Tangiának hangja, amikor mielőtt beindítottam volna a streamet, direkt teszteltem, és volt hangja, szóval... Nézzük csak. Nézzünk egy teszt interakciót, bár igazából örülök annak, hogy pont ennek nem volt. Valaki bedobott egy villanógránátot, ez így történt, igen. Ez pontosan így történt, nézzünk valami teszt interakciót, és igazából így ez tökéletes alkalom arra, hogy elmondjam nektek, hogy mi ez a Tangia, ami az élőadásnak a chatjében a rögzített linkjébe ki van rakva. Szevasz, Okamike. Ez egy vicces módja annak, hogy tudjatok engem támogatni. Lényegében egy oldalra visz titeket, ahol egy kis pénzköltéssel különböző izgalmas dolgokkal megzavarhatjátok az élőadást, és meglephettek engem, és ezzel is támogathattok engem. Nézzük csak, fast! Ennek most volt hangja, oké. Tökéletes, ennek most volt hangja, szóval talán nem is kell semmit sem csekolnom. Talán. Talán ennek a repet megszállt leányzónak, mész jumpscare-nek hallottam a hangját. De ha felmentek erre az oldalra, a rögzített linken keresztül, akkor például ilyen érdekességekkel is színesítitek az élőadást. Például bármelyik pillanatban megjelenhet a képernyőn a DVD videós képernyővédő. Valaki a Brian utódot próbálja már ki, hol vagy? Már kéne működnie a Brian utódnak, az az igazság, szóval elmegyek a Stream Elements-be, és újraindítom az egész bagást, hogy az is működjön. Alerts. Yes. Magamat is flashbangeltem az overlay-el, de talán most már vissza is nyomom akkor a zenét. Very old school DVD, igen. Na nézzük csak, Alert Box. Alert Box. Itt van. Itt van a mocsok, na nézzük csak. Session Data. Session Data Reset. Nem vagyok benne biztos, hogy a Reset Labels kéne megnyomnunk, szóval nyomok egy preview gyorsan. Nem azt kell megnyomnom. F segít nekem megsúdni, hogy segít megsúdni, melyik gombot kell megnyomni ahhoz, hogy ne tegyek tönkre mindent. Itt vagyunk az alerteknél. Újraindítani ezt a mocskot, hogy működjön. Amit tegnap is mutattál nekem, tudod? Ez itt? Ez itt? Ó, az csak a számokat működteti. Akkor a hangfelolvasó az előbb-utóbb csak működni fog, aztán kész. Tessék. Igen. Tegnap, mikor kipróbáltam, működött. Hopp. Igen, hallom, működik. Dehogy nem. De eddig viszont meg se jelentek a mocskok. Aha, viszont látom, hogy az élőadásomból is megjelent képpel, hanggal, mindennel együtt. Igen. Ugyanazt csinálja ez a piszok, mint Brian. Gondolom ez is előbb-utóbb működni fog. Milyen vízhangos, amúgy tényleg elég vízhangos volt. Ja persze, mert most egyszerre 2 hangforrásból jött, azért volt vízhangos. Normál esetben csak egyszer halljuk őket, nem kétszer. Aha. Várja, igen. Igen. És? Jelentkezzek ki is be? Nincs. És stream közben telepítsek egy ilyet? Nem fogja azt mondani az OBS, hogy igen, nem most kéne ezt csinálnom. Majd legközelebb. Igen. Mondjuk ez 20 órával ezelőtt volt, tehát ezek nem a mostaniak. Replayt, viszont le tudom őket újra játszani.
Alexandra Tóth kedves ember lett. Aha, na szuper, most már hallhattátok az egyik hangot, amit morálisan újra kellett játszani. És... hát ja. Igen, a mostaniakat, akik most jöttek be, azokat nem mutatja. Még azokat még valamiért nem látja. Ez fáj testileg is, lelkileg nagyon helyes. Akkor jó fáj! Szóval... van valami konstruktív gondolatod? Még ha nem, akkor adjuk a francba és haladok tovább. Reset session? Ha ezzel csak frissül az egész, mint hogyha az OBS-en belül frissíteném be. Robbit hagyjuk a faszba, majd megnézem utána. Jó? Köszönöm, édeske. Hagyjuk a csodába. A chat az megdöglött, úgy néz ki, a chat az megdöglött. Igen, szóval még egyszer frissítünk. Hello, sziasztok, chat. Hopp! Chat. No! Büdös hangfelolvasó. Váltsunk színt, oké. Süty! Váltsunk színt. Oké. Aha, igen, most már szépen ketchupolnak a dolgok, jó? Oké, a chat rendbe jött azzal, hogy jelenetet váltottunk. És... frissülni fog szerintem, várjunk vele. Hát, Roderick, hatalmas ötleteid vannak, egyelőre más nem tudok csinálni sajnos ezen kívül. Na se baj. Na se baj. Ennyi volt akkor szerintem, hogy a stream elején a technikai blabla-habla. Valamiért se Brian, se pedig ezek az új kollégák nem akarják elsietni a melót, de ki tudja, hogy az illi adásba való 3-4 óra múlva szerintem előbb-utóbb működni fognak a dolgok. Szar YouTube. Ki tudja, hát ha egyszer lesz elég időm, hogy Twitch-en streameljek, akkor talán jobb lesz. Fasz tudja. Roderick segítségi 1500 lesz. Neked? Akkor Light, ezt nagyon sajnálom. Kellett neked megszólalni. Szóval még egyszer nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit itt, és most már el is kezdünk szerintem játszani. Na nézzük csak csak simán tube. Csak egyszerűen cső. Nézzük csak, mivel kíváncsi voltam arra, hogy most ezzel az újítással, hogy konkrétan lehet látni is a csetet itt az élő adásban, hogyan fog ez hatni majd az adásra, és az esetleges utólag élőadás visszanézőknek az élményére, véleményére. Úgy gondoltam, hogy ma egy tök új játékkal fogunk játszani, és nem az előzőeket fogjuk folytatni, ezért elhoztam nektek most a Slay the Princess című játékot, amit az élőadásnak a címében is láthattok, illetve a leírásban is, metálcső esik. Ó, Mr. Troll, nyomhatsz olyatám. Szóval, amit az élőadásnak a leírásában is olvashattok. Nézzük csak, mi az ördögről szól ez a játék. Slay the Princess! Watch your profanity! Igyekszem vigyázni a csúnya beszédre. Nézzük csak. Slay the Princess! Egy erdei ösvényen haladsz, aminek a végén egy kunyhó fogad. A kunyhó alagsorában egy hercegnő van, láncra verve. A te dolgod, hogy megöld. Ne hidd el a hazugságait, különben a világ sorsa foroghat kockán. Wow, Razor, mi a játék címe? Nem tudom. De köszönöm szépen a 15 hónapos támogatásodat. Nice. Nagyon sok sikert a fordításhoz. Ja, köszönöm. Mivel még... Confetti surprise! Mivel még nincsen... Nem is tudom, hogy valaha lesz a magyar fordítási játékhoz. Slayer multiple times! Kíváncsi lesz, hogy mi lesz a reakcióm a játékra? Én is. Én is! Nézzük csak. Hellboy is van ilyenben? Nem tudom, Patrik. Őszintén nem tudom, hogy lehet-e slayelni Hellboyt is. Egy ilyen kézzel rajzolt és szinkronnal megáldott vizuális novellában. Jó szórakozás, Slay... Oh! Save the dragon, the game. Oh! Na jó van.
kedves lányok, kedves srácok, akkor eljövök innen, és eljövök innen ide, és mivel a játék az tökéletesen, teljes mértékben angol lesz, ezért hát igyekszek nektek majd úgy, ahogy fordítani, ahogy lehet, de nyilván meglátjuk, hogy mennyire fog ez sikerülni, szóval nem árt, hogyha egy közepes angol tudással rendelkeztek. Mert nem hiszem, hogy mindent el fog tudni csípni, amit lehet. Szük csak. Ó, szuper. Content warning, this is a horror game, not intended for all audiences. Ja, ez egy horrorjáték, ami nem mindenkinek való. Slay the princess contain flickering images, effects as well as parallax effects on the rare occasions that cause motion sickness. András, az egy dolog. az egy dolog, de igyekszem. Szóval... Whatever horrors you may find in these dark spaces, have heart and see them through. There are no premature endings, there are no wrong decisions. There are only fresh perspectives and new beginnings. This is a love story. Imádom, hogy eleinte először azt írja a játékkészítő, hogy ez egy horror story. Ez egy szerelmes történet. Na szóval igen. Érdemes mindig új fejjel, új perspektívákkal neki menni a játéknak. Ha jól olvastam, igyekeztem spoilermentes infókat olvasni a játékról, hogy elvileg 7 befejezés van a játékban, de meglátjuk, hogy hogyan fogunk vele jutni, haladni. Szerelmes horror game. New game, slay the princess. Oh no. Elnézést. Első fejezet, a hős és a hercegnő. You're on a path in the woods. Ooh. And at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Oh. Egy ösvényen haladsz az erdőben. Az ösvény végén van egy fakunyhó, a fakunyhó alagsorában pedig van egy hercegnő. You're here to slay her. Ó, de jó. If you don't, it will be the end of the world. A Steam adatlap szerint a játék teljes mértékben ilyen kézzel rajzolt rajzokból lett összerakva. Nice. A narrátor azt mondja, hogy az a dolgod, hogy megöld, és ha ezt nem teszed meg, akkor az a vége lesz a világnak. Nézzük csak. Max. Egy kicsikét észre nyomd a tangiát, különben feljebb fogom venni a cooldownját. Ó! Oké, és akkor... Wow! Mennyi lehetőségünk van, oda nézzetek. Szóval felfedezés. A világ vége? Mégis miről beszélsz? Felfedezés. Nem gondoltál arra, hogy azért fog véget vetni a világnak, mert bezártátok? Killing Princess seems kind of bad though, doesn't it? A hercegnő meggyilkolása elég rosszul hangzik, nem de? Van nem választék. És ott a hercegnő. Valaki más nem tudja ezt megcsinálni? Felejtsd el, nem csinálom ezt végig. If you consider that maybe I'm okay with the world ending. Oh. Figyelembe vetted azt, hogy részemről teljesen rendben van az, hogy véget ér a világ? Kapok ezért valami jutalmat? Ó, oké, kösz, hogy megmondod, mit csináljak. Szuper! mindig is le akartam fejezni egy uralkodót. Ilyen a lázadás. Csendben menj tovább a kunyhóhoz, vagy fordulj meg és menj el. Mindenki az LMV2-nél. What? Egyesével? What? What? Szia István. És sok szeretettel köszöntök mindenkit. Na nézzük csak. A világ vége? Mégis mi az ördögről beszélsz? Menjünk ezzel a válaszsal most. I'm talking about the end of everything as we know it. No more birds, no more trees, and perhaps most problematically of all, no more people. Oh. You have to put an end to her. Nézzük csak. Arról beszélek, hogy mindennek vége lesz, amit mi ismerünk. Nem lesznek több madarak, nem lesz több madarak, nem lesz több fa, és talán ez a legproblémásabb, nem lesz több ember. Szóval véget kell vetnünk valahogy neki. Oh, but how can a princess locked away in a basement end the world? Igen, jó kérdés. Egy bezárt hercegnő hogyan vethet véget a világnak?
Hogyha nem mondod el nekem, miért veszélyes, akkor nem fogom megölni. Van erre bármi bizonyítékod, hogy ezt megerősítsd? Ezt a válasz lehetőséget már... És ezeket a válasz lehetőségeket már olvastuk, de itt van új is. Oké. Figyelj, elmegyek a kunyhóhoz, és beszélek vele, hogyha tényleg olyan rossz, ahogy mondod, akkor talán megölöm. De addig nem ígérek semmit, amíg szemtől szemben nem találkoztam vele. Vagy oké, csináljuk. Oké, köszi, megmondtad, mit csináljak. Ezek a válaszok. Nagyon menő. Mi a 200? Nézők. Remélem, vagy a kedves emberek. Remélem. Aki tudja, hogy ez a számláló most rendesen frissül. Remélem, igen. Szóval... Van erre bizonyítékod? Look, you're already on the path that leads to the cabin. Why would you be here if it weren't to complete a very important task? You've made it this far, you might as well reach the end of your journey. A narrátor azt mondja, hogy figyelj, most már eljöttél eddig, nagyon fontos feladatot kaptál, és miért lennél itt, hogyha ez nem lenne fontos? Ha már eddig eljöttél, akkor már menj végig, és járd végig az utad. Ja, ugyanakkor kérdezzük már meg tőle azt is, hogy ha nem mondod el, hogy miért ennyire veszélyes, akkor nem fogom őt megölni. She's not dangerous. She's just a princess. The danger comes if she gets out. Which she will, unless you do something about it. Oké, maga a hercegnő nem veszélyes, mert csak egy hercegnő. A veszély abból fog származni, hogyha ez a hercegnő megszökik, és meg fog szökni, kivéve akkor, hogyha nem teszek ellene valamit. És most nézem, hogy ezben vannak gyorsmentések, meg automata szövegpörgetés, meg ilyesmik. Oké, és mi történik, ha kijut? Pontosan akarom tudni. The more specifics you have, the harder it will be for you to do this very important job. She's a princess. People will listen to her, because listening to her is in their nature. And when they do, everything will come crashing down. Minél többet tudsz, annál nehezebb lesz végigcsinálni ezt a fontos feladatot. Ő egy hercegnő, az emberek pedig hallgatnak rá. Azért, mert ez a természetükben benne van, hogy hallgassanak rá. És amikor így tesznek, akkor minden ennek vége lesz. Retkes jó. Oké. Figyelembe vetted azt, hogy azért lesz vége a világnak, mert be van börtönözve oda a hercegnő? While I appreciate the mental exercise, we are running up against a bit of a ticking clock. Nos, örülök, hogy erről beszélgetünk, de fogytán az idő. Nevertheless, let me assure you, the princess is locked up because she's dangerous. She is not dangerous because she's locked up. Oké, hadd biztosítsalak téged arról, hogy a hercegnő azért van bezárva, mert veszélyes, de nem azért veszélyes, mert be van zárva. And before you decide to waste even more of our time by asking how I know that, let me suggest a more pragmatic lens through which to view this situation. És ne vesztegessük az időnket, nézd, próbáljuk meg máshogy tekinteni erre a szituációra. Causality doesn't matter here, because the end result is the same no matter what led us up to this point. If the princess leaves the cabin, the world will end, and there is no changing that. Oké, szóval elvileg nem változtat semmin azon, hogy mi itt a lényeg. Hogyha a hercegnő elhagyja azt a kunyhót, akkor a világnak befellegzett, és ezt nem lehet megváltoztatni. It's no use arguing semantics over a metaphorical chicken or egg, because the egg is hatched and it's about to ruin everything. És ezeken a részleteken pedig nincsen értelme veszekedni. Unless, of course, you do your job and slay her. Kivéve egészen addig, hogyha bevégzed a munkádat, és vagyis megcsinálod a munkádat, és megölöd a hercegnőt. Viszont ez elég rosszul hangzik, nem? De hogy megölünk egy hercegnőt. Does it? Are you a monarchist? Is slaying a princess that much worse than slaying a fisherman or a miller or a seamstress? If anything, slaying a princess is much better than slaying a seamstress. Seamstresses contribute something of value to society. Oké, a narrátor arról beszél, hogy
jobb vagy rosszabb be, hogyha más a társadalomban más rangon elhelyezkedő embereket ölünk meg egy hercegnő helyett? Nem tudja ezt valaki más megcsinálni? Oh, if only that were the case. But I don't make the rules. Ó, bárcsak ez lenne a helyzet, de nem én hozom a szabályokat. I have to say I'm surprised at your reluctance thus far. But unfortunately for the both of us, you're the only one who can pull this off. Azt mondja a narrátor, hogy meglepő számomra azt, hogy eddig hezitáltál, viszont mindkettőnk szerencsétlenségére te vagy az egyetlen, aki ezt véghez tudja vinni. Like I said, I don't make the rules, no matter how much I wish I did. A narrátor azt mondja, hogy ahogy az imént említettem, nem én hozom a szabályokat, bár azt kívánom, bárcsak én hoznám őket. Hello, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hello, hello. Arra gondoltál, hogy engem nem zavar, hogyha vége lesz a világnak? Of course I haven't. Why would I even consider that? Nobody wants the world to end. Azt mondja, hát persze, hogy nem. Miért is gondolnék erre? Senki sem akarja, hogy a világ véget érjen. I mean, maybe some people do, like Oh, Isa, hello. nihilists or very, very evil people, but surely you're not one of those, right? Szábi remekül van, te pedig 3 napja tanulsz. Szuper, gratulálok neked és sok sikert hozzád. Hozzád? Akarom mondani a munkához. Nem tudom, Norbert, baromi jó kérdés. Szóval a narrátor azt mondja, hogy pár embernek valószínűleg nem lenne baj, ha a világ véget érne, de ezek rettentő gonosz emberek. De te nem vagy egy közülük, nem de? Sok sikert magadhoz, Iza. Oké. Kapok valami jutalmat ezért? Yes, but you'll have to slay her before you get it. Igen, de előtte, mielőtt megkapnád, meg kell ölnöd. Elmondod nekem, mi lesz a jutalmam, hogyha jó munkát végzek? It's a secret, but I think you'll like it. It's a special reward, just for you. And whatever you think it might be, I can promise you Hello, it's Harry. going to be even better than your wildest imagination. Oké, ez titok, de úgy gondolom tetszeni fog. Egy különleges jutalom csak is kizárólag a számodra. És bármit is gondolsz, hogy mi lesz ez, azt ígérem neked, hogy még a legvadabb elképzeléseidet is túl fogja szárnyalni. Egy lejárt ajándékkártya. Explore, forget it, I'm not doing this. Look, I'll go to the cabin. Oké. Igen, egyelőre ezt mondom neki. Figyelj, elmegyek a kunyhóhoz, beszélek vele, aztán meglátom, mi lesz. Then I guess we'll just have to see what happens. But a word of warning. If you go in prepared to hear her out, she could easily trap you in her web of lies. And the more you listen to her honeyed words, the harder it'll be to pull yourself out. Oké, akkor meglátjuk, mi lesz. De jól figyelj! Hogyha úgy mész be a kunyhóba, hogy felkészülsz arra, hogy meghallgatod őt, akkor könnyen megetethet téged a hazugságaival, és minél többet hallgatod a mézesmázos szavait, annál nehezebben fogsz kiszabadulni a szorításából. Then each and every one of us is doomed. És akkor mindannyian el leszünk átkozva, el fogunk So bukni. sure, go, talk to her. See how that turns out for all of us. Szóval oké, nyugodtan menj, csak beszélgess vele, aztán meglátjuk, hogy végződik ez mindannyiunk számára. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. Szuper. Itt a kunyhóban megtaláljuk a hercegnőt. Hello, sok szeretettel köszöntök mindenkit, sziasztok! We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. No csak. Voice of the hero, a hős szava. Szóval nem fogjuk ezt végigcsinálni, nem de? Ő egy hercegnő, a hercegnőket pedig megmentjük, nem pedig megöljük. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. A narrátor rám szól, ne is figyelj rá, mert fogalma sincs, hogy miről beszél. Haladj tovább a kunyhóba. Kunyhóhoz. Hová bemegyünk? The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table.
perched on that table is a pristine blade. Okay. Viszonylag teljesen üres, és tiszta poros meg dohos belül a kunyhó. Az egyetlen berendezés tárgy egy poros asztal, rajta egy pengével. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Erre pedig szükségünk lesz ahhoz, hogy elvégezzük a dolgunkat. You take the blade from the table. Magamhoz vettem a penkét. Oké. Felvetted a penkét az asztalról. Nehéz lesz anélkül megölni a hercegnőt és megmenteni a világot. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the Igen, hajni, nagyon szép. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp. A hint of rot filtering from the ancient wood. Ooh. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Igen, Roderick, ez egy vizuális regény, ez a játék. A narrátor azt mondja, hogy az alaksor ajtaja nyekerekbe kinyílik, és így alig világított lépcsőre nyílik rá, és alig veszed ki az alsó szobát. Ez egy nagyon visszataszító hely. A levegő nehéznek és hogy is mondjam ezt? Párásnak érződik. A régi fából pedig, minthogyha a rohadás szaga áradozna, hogyha a hercegnő tényleg idelent él, azzal, ha megölött, talán még szívességet is teszel neki. Nyírkos, igen, nyírkos, köszönöm. A hangját viszont a lépcső tetejéről is lehet hallani. Who's there? Ó, ki van ott? Kérdi a hercegnő. She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Veszélyesnek hangzik, mondja a hős hangja, mint hogyha ő uralkodna idelent. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. A narrátor meg azt mondja, hogy ne engedd, hogy átverjen téged, ez része a manipulációnak. Hi! Szia! Oké. Csak jöttem rád nézni. Szia! Azt hiszed, azért vagyok itt, hogy megöljelek téged, vagy csendben lemegyek a lépcsőn? Ja, Évi. Holnap visszanézett. Szuper, köszönöm, hogy beköszöntél, és még egyszer sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szóval... Just checking in on you. Oh, it's been so long since anyone's come down here. I was starting to think they'd forgotten about me. Olyan rég volt már, hogy bárki is lejött ide hozzám. Kezdtem azt hinni, hogy megfeledkeztek rólam. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. Lemész, és a tekinteted összetalálkozik a hercegnővel. Egy nehéz lánc van a csuklójára zárva, és azzal a falhoz kötötték őt. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the world? A hős hangja azt mondja, hogy annyira ridegnek néz ki, de mégis gyönyörű. Tényleg ekkora fenyegetés jelentene a világra? Focus on the task at hand. Narrátor, fókuszálj a feladatodra, koncentrálj. And there you are. Are you here to kill me or something? Hát itt vagy. Azért vagy itt, hogy megölj engem, vagy valami? Válasz lehetőségek. Mi? Nem. Miért gondolnád ezt? Mit állok egy pengével előtte? Ó, igen, lebuktam. Igen, azért jöttem, hogy megöljelek. Még nem döntöttem el. Azért jöttem, hogy beszéljünk. És utolsó válasz lehetőség, hogy szedd össze magad és lépj előre. Még nem döntöttem el. How about you drop the knife and the two of us just talk? Mi lenne, ha leraknád a kést és beszélgetnénk? Look how reasonable she's being. We should just drop the blade and talk things out. A hős hangja azt mondja bennem, hogy nézd milyen
Hát... Nézd, csak beszélgetni szeretne. Hagyjuk ezt a pengét magunk mögött, és beszélgessünk. Don't you dare. Nem merészeld. It's fine. We can decide what we want to do after we talk to her. Maybe she really is a monster. Killing someone in cold blood isn't very becoming of us. A hős bennünk azt mondja, hogy figyelj, ez rendben van, majd eldöntjük, mihez kezdünk, miután beszélünk vele. Lehet, hogy tényleg egy szörny, de hogyha hidegvérrel megöljük őt, az nem vet ránk túl jó fényt. Jó, Emília, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Oké, és van 2 választásunk. Lerakom a pengét, vagy pedig még jobban megmarkolom a pengét. Dobjuk le. The blade tumbles out of your trembling hands and drops to the floor with an unceremonious clang. A reszkető kezeiből kiesik a penge, és hatalmas csattanással a földre pottyan. Thank you. Köszönöm. Against your better judgment, you step forward to speak with the princess face to face, unarmed. Nézzük csak, a legjobb gondolataid ellenére is odamész a hercegnőhöz, hogy szemtől szembe beszél vele, fegyvertelenül. We'll be fine. Rendben leszünk, mondja a hős. I don't know what you're hoping to accomplish here, but I can assure you there's no reasoning with her. Just make sure you don't forget about the blade on the floor. You're going to need it. A narrátor azt mondja, hogy nem tudom, mit akarsz te itt elérni, de biztosíthatlak arról, hogy nem lehet veled üllőre jutni, sóhaj. Csak ne feledkezz meg mögötted a földön lévő pengéről, mert szükséged lesz rá. Merzerus, köszönöm szépen. So here we are. What an awkward start to a relationship. Hát itt vagyunk. Milyen fura kezdése egy kapcsolatnak. Válaszok. Igen, ez elég kellemetlen. Egy kapcsolat? Mégis miről beszélsz? Oké, hogyan tudlak innen kihozni téged? Azért vagyok itt, mert állítólag te fogod elhozni a világ végét. Vannak emberek, akik úgy gondolják, hogy te okozod a világ végét. Erről mit tudsz mondani? Mi a neved? Milyen régóta vagy ide lent? Tudod, miért jöttem ide, hogy megöljelek téged? Oké, eleget beszélgettünk. Kérdezzük meg előbb a nevét. She hesitates before answering. Oké. Hezitál, mielőtt válaszolna. You can address me as Your Royal Highness, or Her Majesty. Any honorific should do, really. Hívhatsz engem királyi felségednek, vagy ő felségének. Bármilyen titulus megteszi igazából. Véder, úgy gondolta, vigyáznom kéne, ha nem hittem volna. Hello, Bushman. Igen, és főleg, hogy be is pukizunk még mellé. Szerbusz, Évi, jó pihenés neked. Note the lack of detail. You can't trust her. Igen, a narrátor azt mondja, hogy figyeld meg, hogy nem válaszolt a kérdésedre, nem bízhatsz benne. Annyira ő se bízhat bennünk, az az igazság. Szóval nem csodálom, hogy kicsit védekezően válaszol. Nézzük csak. La. Mióta vagy ide lent? Too long. Túl régóta. Again, she offers no specifics. No matter how hard you try, you'll never get a straight answer out of her. Továbbra sem válaszol a kérdéseidre, és nem számít, mennyire próbálkozol, egyenes választ nem fogsz tőle kapni. Az emberek úgy gondolják, hogy te fogod okozni a világ végét. Mit tudsz erről mondani? Don't just tell her that. Narrátor, de ezt nem mondjad ezt el neki! Is that why they threw me down here? But I don't want to hurt anyone. I like the world, I think. Ó, szóval azért zártak engem be ide? De hát én nem akarok ártani senkinek. Én szerettem a világot. Azt hiszem. I don't remember much about it, to be honest. I've been down here a long time.
Bár nem emlékszem túl sok mindenre róla, az igazság, mert olyan régóta be vagyok ide zárva. Just how long has she been down here? Milyen régóta lehet itt, kérdezi a hős. If I'm supposed to be capable of ending the world, then how did I wind up here, chained to a wall? Have they told you why I'm allegedly so dangerous? Igen, hogyha én okoznám a világ végét, akkor hogy kerültem mégis ide, hozzáláncolva a falhoz? Elmondták neked azt, hogy miért vagyok állítólag olyan veszélyes? Válasz lehetőségek. What are you going to do if I let you out of here? Igen. Mihez fogsz kezdeni, ha kiengedlek innen? Vagy eleget hallottam. Bíztam benne, hogy majd te ezt elmondod nekem. Nem. De biztos vagyok benne, hogy megvannak a jó indokaik az embereknek, hogy titokban tartsák tőlem az információkat. Vagy pedig nem. And if I'm being honest, I'm more inclined to trust you than I am inclined to trust them. Oké, nem mondták el nekem, de az igazság az, hogy én jobban szeretnék bízni benned, mint bennük. Én bíztam benne, hogy te esetleg elmondod nekem, miért vagy olyan veszélyes. Ending the world seems like an awful lot for just one person to do. I wouldn't even know where to start. Egy ember számára a világot megsemmisíteni, bevégezni, hatalmas munka lenne. Azt se tudom, hogy hol kezdeném. I believe her. Hős, én hiszek neki. She doesn't have to know how to destroy the world to be capable of doing it. A narrátor meg azt mondja, hogy nem kell tudnia, hogy hogyan kell elpusztítani a világot ahhoz, hogy képes is legyen rá. At the end of the De day, sassy, igen. whatever the two of us have going on down here is about trust. Igen, de a nap végén igazából a kettőnk közötti bizalom lesz itt a lényeg. Whoever sent you to slay me claimed I was a threat to the world, but they didn't tell you why. Bárki is küldött ide, hogy megölj engem, mert azt mondta, hogy én veszélyt jelentek a világra, és el sem mondták neked, hogy pontosan miért. That doesn't sound right to me. And I don't think it sounds right to you either. Otherwise we'd be killing each other instead of talking. Igen, ez számomra nem hangzik túl korrektnek, és szerintem számodra se. Különben már egymást gyilkolnánk ide lent, ahelyett, hogy beszélgetnénk. She has a point. There's a reason I've been telling you to question the situation, and there's a reason you've listened. Igen, van értelme annak, amit mond, és jó okunk van arra, hogy kérdéseket tegyünk föl neki, és pontosan ezért hallgatjuk őt meg. So, I could tell you that I'd lead a quiet life in the woods, or that I'd open an orphanage, or that I'd do any other number of good things that I'm sure you think you want to hear. Oké, szóval mondhatnék jó sok jó dolgot, amiről úgy gondolom, hogy szeretnél hallani. But you don't really know me, do you? What can my word possibly be worth in a situation like this? Ja, István. Oké, de nem is ismersz engem, nem igaz? A szavam mégis mit jelent számodra ebben a szituációban? She's right about one thing. Her word isn't worth anything. Rebecca, 11 hónapja tag, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásod. Na nézzük, csak a narrátor azt mondja, hogy igen, egy dologban igaza van. A szava nem jelent semmit. Like I said, it's all about trust. Blind trust. És ahogy mondtam, itt a bizalmon alapul minden, a vak, hapisítatlan bizalmon. So do you trust me, the prisoner, the victim, the princess clearly incapable of ending the world? Or do you trust whoever put me here? Szóval vagy megbízol bennem, aki egy áldozatban, egy hercegnőben, aki nyilvánvalóan nem képes arra, hogy megsemmisítse a világot, vagy pedig abban bízol, aki bezárt engem ide. She's wrong. This isn't about trust. This is about risk. We stand to lose everything, all for the sake of one person, and a subjugating monarch, no less. Nincs igaza, ez nem a bizalomról szól, hanem a kockázatról. Mi minden kockára teszünk egy emberért, és egy elnyomó uralkodóért ráadásul. Igen, egy kapcsolat? Csak nem tetszem neked? Ez egy fura kérdés ilyenkor. Oké, és hát az első kérdés rettentő fasz. A második az, hogy mégis
Hogyan tudnálak innen téged kihozni, és a harmadik pedig oké, eleget beszéltünk. Nekem az első meg a harmadik válasz lehetőség nem tetszik, szóval oké, hogy hozlak téged ki innen? You can't. Don't bother. A narrátor pedig azt mondja, hogy nem tudod kihozni őt, ne is próbálkozzál. I'm guessing you don't have the key then. I'm sure there's a key somewhere around here, and if there isn't... Hogyan? Gondolom egy kulccsal. Biztos van egy itt valahol, de hogyha nincs... Well, we can always put that knife to good use. Ez melyik őtök volt? Ez melyik őtök volt? What's your profanity? Szóval, ha nem találod meg a kulcsot, akkor azt a kést még mindig tudjuk használni. Annak a késnek még mindig használt le. Te voltál, Vivina, legalább bevallottad. Clarkson, te huligán. Her sharp eyes settle on the edge of the blade. Kitartás, Darth Vader, kitartás. Oh. Éles tekintetét a pengére szegezi. She isn't suggesting what I think she's suggesting, right? Itt csak nem arra gondol, mint amire azt hiszem, hogy gondol. Nem. She is. I'm sure of it. De igen, biztos vagyok benne. Most már csak a vicc kedvéért is kérdezzük meg ezt az első kérdést, csak nem tetszem. Don't jump to any weird conclusions. We're two people who have met each other. By definition, we have a relationship. A Tangián keresztül, Norbert, amit ki van rakva a chatnek a rögzített üzenetébe. Szóval... Nézd csak, ne vonjunk le semmiféle fajta fura következtetést. Lényegében most találkoztunk, és bizonyos értelemben már van köztünk egy kialakult kapcsolat. Ja, igen. Oké, eleget beszéltünk. Oh, have you decided what to do with me? Ó, csak nem eldöntötted, mihez fogsz velem kezdeni. You know why you're here. Tudod, hogy miért vagy itt. Slay the princess. Kihozlak téged, zárójelben megvizsgálod a láncokat. Vagy pedig idelent hagylak téged bezárva, legalábbis egy kicsit. We can get to know each other better while I decide what to do. Keep her locked away. Addig bezárva tartalak mi téged idelent, míg jobban meg nem ismerjük egymást, és el nem döntöm, mihez kezdek veled. Ó? Domicsősz feliratkozott a csatornára. Működni kezdett a hangfelolvasó. Na. Mivel ti itt, kedves férfi kollégák a chatben mind tapasztalt emberek vagytok, és mindannyian biztos vagyok benne, tudjátok, hogy kell nőkkel beszélgetni, biztos vagyok benne, hogy ti is erre az opcióra mennétek, hogy megpróbáljuk őt kiszabadítani. Beatrice, köszönöm szépen, hogy 13 hónap nyomod a tagságot, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásod. Szóval a narrátor azt mondja, hogy csak viccelsz, ugye? You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. Aha. Megpróbálom kiszakítani a falból a láncot. They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. Igen, a lánc hatalmas és nehéz, és sokkal masszívabb ahhoz, hogy egyszerűen ki tud tépni a falból. Just do it! Játék közben kicsikét csinyán bánjunk a Tangiával, kedves lányok, kedves srácok, jó, különben... Mondjuk, tudjátok mit? Nem szóltam. Ezt nem szóltam, ez nagyon jó volt, igen, ez a just do it! Make your dreams come true! Miközben szegény így néz, hogy... A falból sem tudod kitépni a láncokat, te csöves. If you don't have the key, maybe you should go looking for it. I'm sure it's somewhere upstairs. Oké, ha nincs nálad a kulcs, talán keresd meg. Gondolom valahol fent van. Doubtful.
Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. Igen, narrátor azt mondja, hogy ez kétlem. Bárki is bezárta ide a hercegnőt, biztos vagyok benne, hogy az volt a célja, hogy ne is lásson legközelebb napvilágot. Szóval nem hiszem, hogy itt hagyták volna a viskóban, a kunyhóban a kulcsot. Norbert, ne kéreges itt a cseten. Wow. Szevasz, Dávid. Szóval, válasz lehetőségek. Szóval, hogyha nincs itt a kulcs, akkor van más ötleted? Például vágjunk innen ki téged? Oké, megnézem a felső szintet, talán valahol fent van a kulcs, ha meg nem, akkor megpróbálunk valami mást. I'll be here. You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. Megpróbálnék visszamenni, de bezárul az ajtó, és konkrétan az ár kattan egyet. Is someone else here? Van itt valaki más ajtón kívül? You try the door, but it's locked from the outside. Igen. A túloldalról be lett zárva az ajtó. You're here to slay the princess, and you won't leave until the task is done. Azért vagy itt, hogy megöld a hercegnőt, és addig nem mehetsz el, amíg kész nincs a feladat. Ez se fog segíteni, de hé. Your shouts and pleas are met with silence. Üvöltözöl is könyörögsz, de csak a csend a válasz. I'll repeat myself once again. You're here to slay the princess, and you won't leave until the task is done. Ja, oké. Akkor menjünk vissza. You make your way back to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd simply slain her like you were supposed to. Visszamész az alagsorba, és ez annyival, de annyival könnyebb és egyszerűbb lenne, hogyha megölnéd a hercegnőt, ahogyan a feladatod lett volna. Rozi, köszönöm szépen, hogy 14 hónapja támogatod a munkásságomat. Köszönöm szépen. Easier for whom? Ez könnyebb kinek? Kérdezi a hős. Easier for everyone. Mindenkinek könnyebb lenne. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Hallottam bevágódni az ajtót. Téged is bezártak ide, nem de? The knife. Pick it up and cut me out of here. Fogd a kést, aztán vágj engem mindenki. You won't like what happens if you do that. Igen, mert most hiába vágnálak téged ki, attól még nem leszünk közelebb a kijutáshoz. Mondja is narrátor, hogy neked nem fog tetszeni, hogyha a késsel megpróbálod kiszabadítani a hercegnőt. Nem, Roderick, nem a láncot kell a késsel. Nem. Save the princess, vagy slay the princess? Against your better judgment, you place the blade against Milyen the kezem princess's van? arm, just above the massive, unyielding chain. Sheesh! Ez igen. You cut into her flesh. Belevágunk a húsába. The blade is sharp, and you make quick work of it. Before long, you're able to crack through bone, and she pulls the bleeding stub of her arm through the iron gauntlet. A penge van annyira éles, hogy rettentő gyorsan átvágja a húst és a csontot, a hercegnő pedig könnyen le tudja magáról tépni a véres kezének a maradványát. She didn't so much as utter a sound. Egy hangot se ad ki magából. És érdemes megfigyelni, hogy a kurzorom végén a penge véres lett. Eddig tiszta volt. Kerj ide fingot.
Free from her bindings, the princess turns to face you, her fierce gaze meeting your eye. Most, hogy kiszabadult, a hercegnő rád veti a tekintetét. How is she so composed after losing an arm? It's like she isn't even bothered by it. Fú, basszus, kutya finkszag. Szóval... Lilikart... Szóval... Hogyan tudja ennyire megőrizni a hidegvérét, miután elvesztette az egyik karját? Még csak nem is zavarja. Thank you. Now let's get out of here. Köszönöm! És menjünk innen. Oké, megközelítjük a bezárt ajtót. No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I just can't let her escape into the world. Narrátor azt mondja, hogy nem, ezt nem csináljuk. Túl magas a kockázat, és nem hagyhatod, hogy kiszökjön a világba. Nem, én nem hagyhatom, hogy ti ketten kiszökjetek a világba. Szia, Vernot! The princess approaches the bottom stair. Your body steps forward and raises the blade. Hello! Ahogy a hercegnő közeledik a lépcsőhöz, a tested előrébb lép és felemeli a pengét. Mintha már nem is én irányítanám magamat. Wait, this isn't fair. You can't just do that. A bennünk lévő hős, legalábbis gondolom, azt mondja, hogy várjunk, ez nem fair, ezt nem teheted. Watch me. Figyeld csak! Milyen sok lehetőség, sok Slay the Princess, az egyik a figyelmeztetés, slay, figyelmeztetés. Stop that. Hagyd ezt abba. I thought this was a little too easy. Azt hittem, hogy ez egy kicsit túl könnyű. Your body lunges forward to sink the blade into her back, but the princess swiftly moves out of the way before you can connect. Oké, megpróbálod a hercegnő hátába mártani a kést, de a hercegnő gyorsan elmozdul onnan, mielőtt a pengét célt érhetne. Stop it! Stop resisting me! I am trying to get you out of here alive. Hagyd ezt abba, ne próbálj nekem ellenállni, mert próbálok téged innen élve kihozni. Ellenállás. The blade. Move the blade. A penge. Mozdítsd meg a pengét. You're doing your best to help me, aren't you? I can see the conflict in your eyes. Próbáld a lehető legjobbat kihozni abból, hogy segíts nekem, ugye? Látom a szemeidben, hogy konfliktusban állsz önmagaddal. I'll make this quick. Oké, ennek... ígérem, gyors leszek. She steps forward and pries the blade from your rigid hands. Oda lép hozzád, és kiveszi a kezét közül a pengét. Maybe I'll see you in another life. Talán egy másik életben újra látlak majd téged. And then she slits your throat with an almost clinical ease. Aztán elvágja a torkod, cinikus könnyedséggel. Her face remains unchanged as she watches you collapse to the ground, blood flowing from your butchered neck. Változatlan tekintettel néz téged, ahogy látja, hogy a megsebzett nyakadból kifolyik a véred. This is the end, isn't it? Itt a vége, nem de? I'm afraid it is. Everything goes dark, and you die. I hope it Szia, was Ingrid! worth it. Attól tartok, igen, itt a vége. Minden elsötétül, ahogy meghalsz. Remélem megérte. Második fejezet. The Prisoner. Path in the woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. Mintha előről kezdődne a dolog. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. És más a zene is. Válasz lehetőségek. Várjunk csak, déjà vu van. Vagy pedig ez nem történt már meg eddig? Vernusz kedves ember lett. Vernot! Rozi, köszönöm szépen, ajándékoztál egy tagságot, és Vernotot tenébe találtad egy lövéssel. Ez igen. Ez igen. Ez igen. Szóval, várjunk csak, ez már megtörtént, nem? Oké, nem. De hát meghaltam mégis, mi folyik itt? Ó, te mocsok! Most majd meg fogod kapni a magadét.
Tudom, hogy te mozgatod itt a szálakat a háttérben, és vagy tovább megyek a kabinhoz. Telibe. Telibe. De hát meghaltam, mi folyik itt? I can assure you that you're not dead. And to answer your second question, you're here to slay the princess. I literally told you that a second ago. Igen, Ingrid, ott vagy. Erősen koncentráltam. Szuper. Szuper. Narrátor azt mondja, hogy biztosíthatlak arról, hogy nem vagy halott. És második kérdésedre a válasz az az, hogy meg kell ölnöd a hercegnőt, ahogy egy perccel ezelőtt elmondtam neked. Egy másodperccel ezelőtt. Szia, Emilia! Don't forget what he did to us the last time around. Ojajaj! I wouldn't trust a word out of his mouth. There's got to be a way out of here, for us and for the princess. We just have to keep trying. A szkeptikus hangja szólalt meg, most már nem a hősé. Ne feledd, hogy mit tett velünk a narrátor az előző alkalommal. Egy szavát se hidd. Biztos vagyok benne, hogy van kiút számunkra és a hercegnő számára is, csak próbálkoznunk kell. I'm inclined to agree. If he doesn't remember what happened Oda itt a last hős time, hangja is. it's best to keep it that way. Egyetértek, hogyha nem emlékszik, hogy előző alkalommal mi történt, akkor jobb, hogyha így is tartjuk a dolgot. Bár szerintem emlékszik rá. You know I can hear you two, right? Haha, It's főleg going to így. be a lot harder than you think to keep secrets from me. Igen, a narrátor elől látszólag nem lehet titkokat tartani, mert mindent hall. Oké. Válasz lehetőség. Mondjuk azt, hogy tényleg igazat mondasz, és ez már mind megtörtént. Miért hallgatnék rád, és miért fáradoznék azért, hogy bármit is tegyek? Those are two very different questions, but fine. I'll indulge you if that's what it takes to get you moving. Ez a kettő elég különböző kérdés, de oké, rendben. Szívesen beszélgetek veled, ahogy haladunk tovább. Let's say for a moment that this really is the second time you've met me, or at least a version of me. Tételezzük fel, hogy tényleg most találkozunk másodjára, legalábbis most találkozol második alkalommal egyféle fajta verzióval, aki én vagyok. You died last time, which probably only happened because you didn't listen to me. Előző alkalommal meghaltál, ami valószínűleg azért történt, mert nem hallgattál rám. The absolute irony. But that's one way to put it, I guess. Ez aztán irónia, de hát végül is így is lehet érteni, mondja a szkeptikus. You really don't remember what happened last time, do you? You practically forced the princess to kill us. Nem emlékszem, mi történt az előző alkalommal, nem, de konkrétan arra kényszerítetted a hercegnőt, hogy megöljön minket. That doesn't sound like the sort of thing I'd do, which is honestly all the more reason for you to not buy into whatever self-delusions the three of you are crafting. Ez nem úgy hangzik, mintha ez nem olyan dolognak hangzik, amit én csinálnék. És ez további bizonyíték arra, hogy ilyenféle fajta hülyeségekbe, amit ti hárman próbáltok összeeszkábálni, kitalálni, ilyenekbe nem menjünk bele. But this is a thought experiment, so I suppose I'll continue to give you the benefit of the doubt. If I did practically force the princess to kill you, it was probably for a good reason. Did you try and free her? Did you say something really mean to me? Because if I really did what you said I did, you probably deserved it. I'm a professional, after all. Oké, a narrátor azt mondja, hogy ő egy profi, és hogyha az előző alkalommal arra kényszerítette ő a hercegnőt, hogy megöljön minket, az valószínűleg jó indokkal tette. Sure you are. Hát persze. Anyway, I believe your second question was, what's the point of doing anything? If you're asking that, it sounds to me like you're making the rather dangerous assumption that your actions last time around didn't have any consequences. Nézzük csak. Oké, úgy emlékszem, hogy a második kérdésed az volt, hogy mi értelme van bármit is csinálni. Ha ilyen kérdéseket teszek fel, akkor attól tartok, úgy gondolod, hogy az előző cselekedeteidnek nem voltak következményei. What do you mean? Of course there weren't any consequences. You forced the princess to kill us and now everyone's right back where they started. That sounds pretty consequence-free to me. A hős azt mondja, hogy mégis mire gondolsz? Persze, hogy nem volt semmiféle fajta következmény, mert rávette a hercegnőt, hogy megöljön minket, és ezért visszakerültünk oda, ahová kezdődött az egész történetünk, és ez mind elég következménymentesnek hangzik számomra.
Yes, but in this purely hypothetical scenario, that begs the question of how you got back here. Did time simply rewind itself, or were you instead transported to a different world entirely? Mire a narrátor azt mondja, hogy igen, de ez csak egy elméleti ez csak egy elméleti jelenet, és a másik kérdés az, hogy végül is hogyan jutottál vissza ide. Az idő vajon egyszerűen csak vissza lett tekerve, vagy pedig egy teljesen másik világba kerültél? És ha az előző példáról beszélünk, mégis mit gondolsz, mi történt azután, miután meghaltál? Or do you think that the princess, left unhindered, brought about the end to everyone and everything, just like I told you she would? Úgy gondolt, hogy az előző világban az emberek utána boldogan éltek, vagy pedig a hercegnő tényleg véget vetette volna annak a világnak, ahogyan mondtam neked, hogy tenni fogja. What a conveniently ambiguous group of things for her to ruin. For all we know, the princess left the cabin and never saw another soul. De a szkeptikus azt mondja, hogy lehet, hogy a hercegnő el tudta hagyni a kabint, aztán lehet nem is találkozott soha senkivel. Oh, how I wish that were the case, but if the princess weren't a certain, inevitable threat to the world, the four of us wouldn't be here. And yet, here we are. Mire a narrátor azt mondja, hogy ha ez lenne a helyzet, és ha a hercegnő nem lenne egy biztos fenyegetés a világ számára, akkor mi négyen nem lennénk itt, de mégis itt vagyunk. You're talking in circles. Oké, csak körbe-körbe mész a gondolataiddal. No, I'm talking in facts. Nem, tényekkel beszélek. Oké, beszéljünk tovább erről a hercegnőről. Just be quick about it. Csak gyorsan tegyük ezt. The only reason she was able to kill me last time because I let her. And all she did was slit my throat. How she is supposed to end the world. Oké, előző alkalommal azért tudott engem megölni, mert hagytam neki, és csak a torkomat vágta el, mégis hogy tudná elpusztítani a világot? Kizárta őt be az alagsorba, és mégis mi az a hely? People locked her in that basement, and I told you what this place is. It's a path in the woods. Don't overcomplicate things. Oké, emberek zárták be őt abba az alagsorba, és már elmondtam neked, hogy mi ez a hely. Egy ösvény egy erdőben. Ne komplikáld túl a dolgokat. Oké, hogyha az emberek bezárták őt oda, akkor miért nem hagyhatnák egyszerűen csak ott? Miért kell nekem ezt megcsinálnom? Look, I'm not supposed to say this, but it's because you're special. You're the only person capable of doing this. Call it a prophecy, if that helps, but it's just the way things are. Because this is a video game. Mert azt mondja a narrátor, hogy figyelj, nem szabadna ezt elmondanom neked, de azért ez a te feladatod, mert te különleges vagy, mert csak te vagy erre képes. Nevezd ezt egy proféciának, egy jövendőlésnek, ha úgy tetszik. Ez egyszerűen így megy tovább. Oh, I didn't know we were special. Mire a hős azt mondja, hogy nem is tudtam, hogy különlegesek vagyunk. Of course you're special. Why else would you be here? A narrátor, hát persze, hogy különleges vagy, máskülönben miért lennél itt? Yes, right. We're here because we're special. Igen, a szkeptikus pontosan, hát persze, azért meg különlegesek vagyunk. Look, you're annoyed that you're here. I get it. I'm also annoyed that I'm here. But we're all in this together, and we're dealing with a bit of a ticking clock right now, so please just get to the cabin. A narrátor azt mondja, hogy oké, figyelj, tudom, hogy ingerült vagy azért, mert itt vagy, megértem. Én is ingerült vagyok azért, mert ebben a szituációban vagyok, de ezt mind együtt kell végigcsinálnunk, és ketyeg az idő, ketyeg az óra, szóval, hogy az idő ketyeg az óra, haladjunk tovább a faházhoz. You are being cagey. Why aren't you telling me? Igen, miért nem mondasz el nekem mindent, hő? I've told you everything you need to know. Going into more detail would just overcomplicate an otherwise very simple situation and make your job more difficult. Mindent elmondtam, amit tudnod kell. Hogyha még több részletbe belemegyünk, akkor az
csak tovább komplikálja a dolgokat, és csak megnehezíti a munkádat. Not to sound like a broken record, but the less you know about her, the better things will go for all of us. I know it sounds like I'm hiding something, but you're just going to have to trust me here. Oké, nem akarok egy hibás lemezlejátszónak hangzani, de tényleg akkor lesz a lehető legjobb számunkra a szituáció, hogyha a lehető legkevesebbet tudsz a hercegnőről. Tudom, ez úgy hangzik, mintha rejtegetnék valamit, de az igazság az, hogy most meg kell bennem bíznod. Oké. She just can. Believe me, I wish I could tell you more, but you'll just have to trust that what I'm saying is true, and that, despite it all, you're fully up to the task that's been given to you. Oké, ugye megkérdeztük őt, hogy igazából csak elvágta a torkunkat, hogyan tudná ő elpusztítani a világot, mire a narrátor azt válaszolta, hogy de hát, mert képes rá is, kész. Jobb, ha ezt elhiszed, mert ez így van, és erre a feladatra csak is kizárólag te vagy képes. You haven't given us an ounce of proof. You do know that, right? Skeptikus azt mondja, hogy igazából semmi bizonyítékot nem adtál nekünk. Remélem ezt tudod, ugye? What proof Tudod, could you ugye? possibly ask for? Mégis miféle bizonyítékra lenne szükséged? Literally anything. Igazából bármire, mondja a hős. Fine. Check your pockets. Azt mondja a narrátor. Nos, rendben. Nyújj a zsebedbe. Check your pockets. You put your hands in your pockets and pull out an envelope with the words "The Evidence" written across the front. Van egy borítékos zsebünkben, amire az van ráírva, hogy bizonyíték. Within, you find a note in your handwriting. It reads, "The princess will end the world if you don't stop her. This is an immutable truth." Oké, van egy boríték benne egy papírral, rajta a mi kézírásunkkal, amin az áll, hogy a hercegnő elpusztítja a világot, ha nem állítod meg. Ez az igazság. Bazd meg. Igen, nagyon szép ilyen keléses, és vagy talán pikkelyes karmos kezünk van, That doesn't bőrünk. prove anything. How do we know you didn't just forge our handwriting? Igen, a szkeptikus azt mondja, hogy ez nem bizonyít semmit. Honnan tudjuk, hogy nem hamisítottad alá a gyönyörű kézírásunkat? I wish I could tell you more, but there are some rules I have to follow for all our sakes. Please just trust that these rules are in place for a reason. I'm on your side. Azt kívánom, bárcsak többet mondhatnék neked, de vannak szabályok, amiket mindannyiunknak követnünk kell, mindannyiunk érdekében. Szóval kérlek, hidd el, hogy a te oldaladon állok, és bízd meg ezekben a szabályokban, amiket követni kell. You mean you're on our side as long as we do what you tell us to? Igen. Igen, tehát szkeptikus azt mondja, hogy vagyis úgy érted, addig a te oldaladon állunk, addig, amíg arra hallgatunk, amit mondasz nekünk. Exactly. Because you not doing what I tell you to do means you're putting the world at risk. Igen, és azzal, hogy nem követed azt, amit mondok, azzal veszélybe hozod az egész világot. I think we've got everything out of him we're gonna get. Yeah. Igen, egyelőre többet nem hozunk ki belőle, az biztos. Great. Now, if you don't mind, the whole world is waiting with bated breath for you to save it from ruin. Szuper, és hogyha nem bánod, az egész világ csak arra vár, hogy megmentsd őt. Proceed. A warning before you go any further. Jó, hogy nem fulladok meg itt a saját élőadásomban. Szóval a narrátor azt mondja, hogy egy kis figyelmeztetés, mielőtt tovább mennél. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. Oké. Hazudni fog neked, megpróbál átverni, mindent meg fog próbálni ahhoz, hogy megállítson téged abban, hogy megöld őt. Ne hidd el egy szavát se. Yes, don't believe a word she says. Just go in, take the knife, and do what you're supposed to. Wink. Skeptikus azt mondja, hogy igen,
ne hidd egy szavát se, csak menj be, fogd a kést, aztán tedd azt, amit tenned kell, kacsint, kacsint. Did you just say wink out loud? Te most konkrétan kimondtad azt hangosan, hogy kacsint? No, I didn't. Wink. Nem, én aztán nem. Kacsint. Just ignore this clown and focus on the princess. Ne is figyelj erre a bohócra, és koncentrálj a hercegnőre. Jobbulás, csak félrenyeltem egy kis vizet, nincs ezzel semmi gond. De köszönöm. Bármelyik ember lényel meg előfordul az, hogy a saját nyálát is félrenyeli, és abban majdnem belehal. De most máshogy néz ki az egész hely. A few pathetic wisps of starlight attempt to illuminate the cold, uninviting stone walls, and thick, wrought iron bars barricade the windows, reminding anyone who enters that this is a prison. Igen, a kunyhó belseje most sokkal inkább úgy néz ki, mint egy várbörtön. Pár Szent János bogár próbálkozik, hogy megvilágítsa ezt a hideg, rideg kinéző termet. De az ablakot vasrudak barikádozzák el, és ez az egész külalak mindenkit arra emlékeztet, hogy ez bizony egy börtön. The only furniture of note is an iron table, bolted to the floor, a pristine blade perched on its edge. Igen, egy vasból készült asztal van a földhöz szögezve a sarokba, rajta pedig egy pengével. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. A pengére pedig szükséged van ahhoz, hogyha ezt jól akarod csinálni. Igen, nem mondtál semmit a falon lévő tükörről. Most az egész kabin teljesen máshogy néz ki belülről, mint az előző alkalommal. Megközelíted a tükröt, felveszed a pengét, vagy pedig bemész az alagsorba. Mesélj nekünk csak a tükörről. He definitely did not. Does the mirror not count as furniture of note to you? Because it should. Szkeptikus azt mondja, hogy bizony egy szót sem mondott a tükörről, az nem számít neked berendezési tárgynak, pedig nem ártana, hogyha az lenne. There isn't a mirror. There's a table, the blade sitting on the table, and the door to the basement. There's nothing else in here. Ó, a narrátor azt mondja, hogy nem, nincs itt egy darab tükör se. Van itt egy asztal, van itt egy penge az asztalon, meg egy ajtó, ami levezet az alagsorba. Nincs itt semmi más. There's definitely a mirror. Márpedig igen, biztos van itt egy tükör. There isn't. Nem, nincs itt egy tükör. I think you know what we have to do. Azt hiszem, tudod, hogy mihez kell kezdenünk. Miért hazudnál erről? Mi ennek az értelme? Vagy pedig megnézem magamat, hogy mennyire jóképű vagyok. Nem számít? Maradj csendben. Nézzük meg a tükröt közelebbről. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. Oda sétálsz a falhoz, de itt csak egy fal van, semmi más. This really isn't funny. Ez tényleg nem vicces. Ja, Norbi. És sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki közben még itt van. Akik próbáld meg letakarítani a tükröt. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. Előre nyúlsz és megérinted a kabin falát, a viskó falát. És remélem tudod, hogy most mennyire szánalmasnak nézel ki. But it was there a second ago. Egy pillanattal ezelőtt még itt volt. And now it's gone. If he doesn't want us to know about it, it must be important. We should keep our eyes peeled. Maybe it'll be back. És most eltűnt. Hogyha a narrátor nem tud róla semmit, akkor valószínűleg fontos lehet. Erre jobb, ha figyelünk, talán később visszatér. Oké, most az egész terep tök máshogy néz ki, mint az előző alkalommal. Very different. Nagyon is máshogy. Yes, but why? Did he change it? Or did it change all on its own? Maybe it's a different cabin entirely. Igen, de miért? Ő változtatta meg, vagy pedig magától változott meg? Lehet, hogy ez egy teljesen más hely, ahol most vagyunk. Now isn't that a novel thought? Maybe you
haven't actually been here before. I hope this means you'll finally drop your ridiculous past life nonsense. You haven't died, and you certainly haven't been killed by the princess. Oké, na ez aztán nem egy érdekes gondolat. Lehet, hogy eddig nem is jártál még itt egyszer se. Ez talán azt jelenti, hogy végre észhez térsz, hogyha végre észhez térsz, mert nem haltál meg, és határozottan nem ölt meg téged a hercegnő. So focus up. Don't get distracted by minor details. Oké, szóval térj észhez, és ne hagyd, hogy ezek az apró részletek eltereljék a figyelmed. Már első alkalommal is ezt akartam csinálni, de most a penge nélkül megyek le az alagsorba. I'm afraid I'm going to insist we take the blade. We're in a dangerous situation and I'm not letting us go down there without a weapon. A szkeptikus azt mondja, hogy ragaszkodom hozzá, hogy magunkkal vigyük a pengét. Egy nagyon veszélyes szituációban vagyunk, és nem engedem, hogy lemenjünk egy penge nélkül. Sure. She killed us with it last time. What if she turns it against us again? De a hős azt mondja, hogy biztos vagy ebben? Legutolsó alkalommal megölt vele minket. Talán megint ellenünk fogja használni. Yes, I'm sure. And I've already got a plan for that. Szkeptikus meg azt mondja, hogy igen, biztos vagyok benne, hogy szükségünk lesz a pengére, és most van is egy tervem vele. Still with those past life delusions, are we? I hope part of that plan is don't give the world any monstrosity your only weapon, because unless you've decided to arm the princess, I don't think you need to worry about her having a weapon. Igen, még mindig az előző életed döntésein vesződsz. Remélem a terveid között nem szerepel az, hogy odaadod neki a pengét. Mert hogyha arra gondolsz, hogy felfegyvereznéd, szerintem emiatt nem kell aggódnod. Szuper, rendben leszünk. Igen, nekem is nagyon tetszik a játék. Amúgy, kedves srácok, Efi is pusolta nekem az elmúlt napokban, hogy játszok ezzel a játékkal, szóval így az ő végső ajánlására vettem, meg is játszunk most vele. Most, hogy mielőtt még néztem volna itt az adás kezdés előtt a csetet, páran írtátok, hogy végre Slay the Princess, de vártam már ezt a játékot, látom, hogy páran írják is így. Eszembe jutott, hogy tényleg, páran már szóltatok erről, hogy ez egy jó játék, és érdemes ránéznem, de elfiadtam meg a végső lökést. Oké, és akkor én a fő, és azt mondom, hogy hey, nekem is van beleszólásom a dologban, nem de? Normally, yeah, but not about this. Call it a reflex. We take the knife as we go. De a szkeptikus csak azért is azt mondja, hogy normál esetben igen, de nem most. Hívd reflexnek, szóval magunkkal visszük a kést. Wonderful. You do exactly that, sweeping the knife from the table before proceeding to the basement. Szóval, csodálatos, mondja a narrátor. Így is teszel, fogod a kést, aztán lemész az alagsorba. Don't worry about it. We have a knife, so what? It's not like we have to use it. A hős meg azt mondja, hogy ne aggódj, van egy késünk, aztán kit érdekel. Lehet nem is kell használnunk. No, you don't have to do anything, but you do well to use it regardless. Moving on. Haladjunk tovább. The door to the basement creaks open, revealing an old stone staircase. A few sputtering torches attempt to vaguely illuminate your path, dancing across glimmering patches of slimy moss on the stone steps. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. Aha, tehát most minden ebből a kőből van megépítve, és fáklyák világítják meg az utunkat is lefelé. Voice, harsh but controlled, carries up the stairs. És megint lehet hallani a hercegnő hangját lentről. Is that a visitor I hear? Please, come downstairs. It's been a while since I've had company. És talán olyan a betűtípus is, mint amikor legutoljára beszéltünk a hercegnővel. Csak nem egy látogatót hallok. Kérlek, gyere le! Jó régóta nem járt már nálam senki. Does she remember us? Emlékszik vajon ránk? Kérdezi a szkeptikus. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. She looks up at you, the heavy collar around her neck clanking loudly as she moves. The chains binding both her wrists to the far wall, joining the metallic chorus as she adjusts her hands in her lap. A nyakánál, meg mind a két kezénél le van már láncolva, és hozzá van kötve a falhoz. So much for cutting her out of here.
Igen, hát ilyenre, ebben a formában nem tudjuk őt kivágni innen, az biztos. Do you hear yourself right now? Cutting her out of here never should have been on the table. És a narrátor azt mondja, hogy de hát erről szó sem lehet. Have you noticed the empty chain on the wall? Odd that in a place where everything seems to serve a distinct purpose, there would be something so obviously useless. Igen, feltűnt számodra, hogy van egy használaton kívüli lánc is a falon? Hogyan lehet valami ennyire nyilvánvalóan haszontalan? That was there last time too, wasn't it? Az ott volt legutolsó alkalommal is, nem? De igen, viszont akkor csak a jobb keze volt a hercegnőnek leráncolva, több nem. It was. Ott volt bizony. What an interesting development. Why don't you have a seat? The two of us should chat before you bury that thing in my heart. Milyen érdekes alakulása a dolgoknak. Miért nem ülsz le? Beszélgethetnénk egy kicsit még mielőtt megmártod a szívemben a tört. Tudom. El tudod skippelni. De addig nem csináltam semmit, amíg tartott a reklám, szóval megvártalak titeket. Szóval... Ejj! Szóval... Van 3 lehetőségünk, egyik az, hogy megöljük, másik az, hogy leülünk vele beszélgetni, vagy pedig hagyjuk őt bezárva ebben az alagsorban. You step towards the princess, but she stops you before you get too close, holding up one shackled hand. Odamész a hercegnőhöz, de megállít téged, mielőtt túl közel mész, és feltartja az egyik megbékjózott kezét. Igen, más a koronája is. Oké. Szóval, ott jó lesz. Szeretném, ha lenne köztünk egy kis távolság, mielőtt ezt átbeszéljük. That's reasonable. We do have a weapon. Might as well put her at ease. Oké, ennek van értelme. Végül is van fegyverünk, szóval nem árt, hogyha nem ingereljük őt fel. És akkor vagy közelebb ülünk hozzá, vagy pedig odaülünk, ahová kérte, hogy üljünk. Látom, hogy itt lehet menteni is, ugye? Aha. És ilyen gyorsan meg is történt az egész. Do you think this is a game? Do you think these chains take away my say in things? Azt hiszed, hogy ez egy játék? Úgy gondolod, hogy a láncok miatt már nem is tudok tenni semmit? As you move towards the princess, she stands, her chains clinking as she wraps them around her fists. Oh. Feláll, és az öklei köré csavarja a láncokat. Dropping to the ground as she pulls them taut, bracing her body against yours as you struggle uselessly. Az igen. A nyakunk köré tekeri őket, és nyeszk! The metal chains constrict around your windpipe as the princess heaves with a muscled intensity. Drop the knife or you die. Dobd el a kést, különben meghalsz. What is she doing? We weren't trying to attack her. Mégis mit csinál? De hát meg se próbáltuk őt támadni. I can see where she might have gotten the wrong idea. She doesn't have much agency here. Would we have trusted her if the roles were reversed? Skeptikus azt mondja, hogy igen, sejtem miért gondolta azt, hogy fenyegetőek vagyunk rá. Nincs túl sok választása itt. Olyan bízna bennünk, hogyha fordítva lenne a szituáció. I don't know. How about we think about the nuances of interpersonal relationships when we're not being strangled? Igen, miért nem akkor gondolunk erre, miközben nem folytogatnak minket? How many times did I warn you she's not to be trusted? But while strangulation can be very distracting, she's not armed, and you have your pristine blade. End her before she ends you. Narrátor ugye továbbra is azt mondja nekünk, hogy döffük őt le, mielőtt ő folyt meg minket. As your weapon falls pathetically to the floor, the princess releases you from her stranglehold, shoving you away with a swift kick. Oké, eldobjuk a pengét. A hercegnő elenged minket, és el is rúg minket magától. Your hands test the bruised flesh of your neck as you regain your senses, watching with a dazed expression as the princess snatches up the blade.
Megfogod a kezeddel a nyakadat, ahogyan visszanyered a látásod, és látod azt, hogy a hercegnő felemeli a pengét. That wasn't so hard, was it? Nem is volt olyan nehéz, nem de? She pulls up her hair, smiling slightly as she raises the blade to her throat. Oké. Felemeli a haját, és mosolyogva emeli a nyakához a pengét. You can stay right where you are for this next part. Maradj úgy nyugodtan, hogy lásd, mi következik. What is she doing? Mégis mit művel? She doesn't say another word as she cuts into her own neck. Egy szót sem szól, de elkezdi vágni a saját nyakát. No. Nézz a másik irányba, vagy próbáld meg kellemetlen csendben nézni, ami történik. Her eyes stare forward, unblinking, her smile unwavering as she soars through skin, veins, cartilage. At last she reaches bone, the blade grinding audibly against her vertebra as it continues to slice its way through her neck. Oké. Elkezd dolgozni. I'll be damned. She's actually doing your job for you. Why would she do that? A narrátor azt mondja, hogy nocsak. Helyette csinálja meg a munkádat. Erre hogyan lehet képes? Pont erre gondoltam én is. This is a nice, family-friendly game. It's a love story, actually. Huh. So that's her play. Killing herself? Én nem hinném, hogy megöli saját magát. Sokkal inkább kiszabadítja magát. She isn't dead yet. Finally, you hear a snap. Her eye twitches. Hallasz egy recsenő hangot, majd a szemei elkezdenek ide-oda pattogni. There's an uneasy silence. She remains motionless for a long moment, her twitching eye the only movement in the room, until at last it stops in an unsettling half-wink. Kellemetlen csend tölti be a szobát, mozdulatlan marad hosszú ideig, és csak a reflexből mozgó szemei az egyetlen mozgó dolog ebben a szobában, ami aztán meg nem áll egy kellemetlen félkacsintásban. Her head twists slowly to the side, flopping to her shoulder, and her neck opens. Igen, a feje szépen lassan elválik a nyakától. The remaining tissue is not enough to hold the weight of her severed head. It stretches and tears until finally it falls to the floor, completely free. It bounces a few times before rolling to a stop at your feet. A fej végül leszakad a nyaktól, picit gurul még mielőtt megáll a lábunk előtt. Oh no, what did we do? Can we put it back? Please tell me we can put it back. A hős azt mondja, hogy ójaj, mit tettünk, vissza tudjuk tenni? Kérlek, mondd, hogy vissza tudjuk tenni. The princess's eyes stare up at you. Dead. Congratulations! You saved the world. A narrátor azt mondja, hogy a hercegnő szemei holtan bámulnak téged. Gratulálok, megmentetted a világot. Are you sure she's not winking at us? Szkeptikus azt mondja, biztos vagy benne, hogy nem ránk kacsint? Obviously not. She is thoroughly deceased. Ide a narrátor, persze, hogy nem. Egész biztos vagyok benne, hogy meghalt. I hate this. Can we just get out of here now, please? Ő is azt mondja, hogy ezt gyűlölöm. Elmehetünk most már innen, kérlek. Of course, the princess is slain and the world is saved. Whenever you're ready, you can proceed to your reward. A narrátor azt mondja, hogy persze, igen, a hercegnőt megöltük, a világ megmenekült, és most már mehetsz, hogy megkapd a jutalmad. We should take her with us, don't you think? Szkeptikus azt mondja, hogy magunkkal vihetnénk őt, nem gondolod? Nem a fejét? What? No, you shouldn't do that. Why would you do that? A narrátor azt mondja, hogy miért nem kéne ezt csinálnod, miért csinálnád ezt? I can think of lots of reasons. A trophy, proof of our victory. Hell, we could even give her a proper burial. She did save the world, right? A szkeptikus azt mondja, hogy elég sok indok az eszembe jut. Egy trófea, a győzelmünk bizonyítása,
Sőt, igazából rendesen el is temethetnénk. Végül is csak megmentette a világot, nem? She? You don't need proof, you don't need a trophy, and she doesn't deserve a burial. Just leave. A narrátor azt mondja, hogy nincs szükség bizonyítékra, nincs szükség trófeára, és nem kell őt eltemetni, csak menj. Even after all that, you're still not satisfied, are you? Something is still motivating you to keep things the way you want them. De a szkeptikus azt mondja a narrátornak, hogy még mindezek után még mindig nem vagy elégedett, nem? De valami továbbra is motivál téged arra, hogy úgy haladjanak tovább a dolog, ahogy te akarod. I'm just eager to put this all behind us and give you your reward. Stop reading into things. The danger has passed. You can relax. A narrátor azt mondja, hogy csak szeretném ezt az egész magam mögött hagyni, és odaadni neked a jutalmadat. Ne próbálj meg dolgokat látni a dolgok mögé, amik nem valósak. A veszély most már elmúlt, és te végre megnyugodhatsz. I'm just keeping myself sharp. I'm not so eager to put my guard down. A szkeptikus azt mondja, hogy igazából csak próbálok talpon maradni, és nem akarom, hogy meglepetések érjenek engem. I am. I'm on team let's put this all behind us, so can we leave already? Ő is azt mondja, hogy oké, én szeretném az egészet magam mögöm hagyni, szóval elmehetnénk most már? És kettő lehetőségünk van. Magunkkal visszük a hercegnőt, vagy pedig elhagyjuk az alagsort és begyűjtjük a jutalmunkat. Ugh, fine. You pick up the princess's severed head, its neck stump still oozing bodily fluids. Then make your way back upstairs to the first floor of the cabin. Igen, a fejét visszük el magunkkal, ahogy szépen visszamegyünk a felső emeletre. Did you see that? I could have sworn she moved. Mondja a szkeptikus, láttad ezt? Megmernék esküdni, hogy megmozdult. She didn't. She's dead. Nem, mert halott. Nem, hogyha tollaink lennének. Tényleg olyan, mint egy saskarom amúgy. A kezünk. But what if she's not? De mi van, ha mégsem halott? Are you listening to yourself? Do I need to explain to you why decapitation is lethal? The door to your bountiful reward is right in front of you. All you have to do is open it. Narrátor, hallod, amit beszélsz? Miért kell megmagyaráznom neked azt, hogy a lefejezés halálos? A jutalmadhoz vezető ajtó itt van előtted, csak ki kell nyitnod. You open the cabin door, ready to return to a world saved from certain doom. Kinyitod az ajtót, és visszatérsz egy olyan világba, amit megmentettél a biztos pusztulástól. Only a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find is... Wait, no, that's not right. Mire a narrátor azt mondja, hogy nem egy olyan világba érsz ki, amit megmentettél a biztos pusztulástól, hanem amit találsz a helyedhoz, az várj, itt valami nem stimmel. Well played. Kaptam egy Steam achievementet, ami úgy szól, hogy Free the Prisoner. Szép munka! This is the end of the world, isn't it? I always thought I'd at least have time to explain myself before I had to watch it happen. It's already... A narrátor hangja elcsuklott. Ez a világ vége, nem de? Legalább azt hittem, lesz időm megmagyaráznom az egészet, mielőtt végignézem, hogy megtörténik, de már... Over? Is he gone? A hős azt mondja, hogy vége? A narrátor eltűnt? But we're still here. Maybe it wasn't the end of the world after all. Maybe it was just the end of his. De mi még itt vagyunk, mondja a szkeptikus. Lehet ez nem is a világ vége, hanem ez az ő vége, a narrátor vége. Thanks for carrying me up here. I had to take it on faith that you would know what to do. I'm glad I was right to trust you. Köszönöm, hogy felhoztál engem ide. Sajnos muszáj volt beléd vetnem a hitemet, hogy tudni fogod, hogy mit kell majd tenned. És örülök, hogy megbíztam benned. So, this is the outside. Maybe it's just my lack of body, but
It's colder than I expected. Szóval ez a külvilág. Lehet, hogy csak a testem hiánya miatt érzem ezt, de a külvilág hűvösebb, mint ahogy elképzeltem. Wow. This is minorly disturbing. Igen, de nincs alkalmunk válaszolni a hercegnőnek. Valami elragadta őt. És a helyén ott hagyott valami mást. Egy tükröt. She's gone. Where did she go? Should we try and find her? Eltűnt, de hová lett? Megpróbáljuk megkeresni? And there's that mirror again. Why is it here? Why now? És megint ott van az a tükör. Miért van most itt? Nézzük csak. Nem tudom, hová lett a hercegnő. És nem tudom, hogy... I don't know how we would go. Nem tudom, hogy tudnánk egyáltalán megkeresni őt. A narrátor eltűnt. Azt hiszem, bele kell néznem a tükörbe, és konkrétan megközelítem a tükröt. If there's even a her to find anymore. Igen, már ha egyáltalán létezik-e még a hercegnő a klasszikus formájában, mondjuk így, hogy egyáltalán meg lehet őt találni. Right. She's gone. It's just us and that awful. Igen, egyszerűen csak eltűnt, mi pedig itt maradtunk ezzel a tükörrel. A narrátor is eltűnt. He is. Does that mean the world ended? Igen, és ez azt jelenti, hogy a világnak vége lett? It must have. Do any of us know what the world ending is supposed to look like? Igen, lehet, mondja a szkeptikus. Tudja egyáltalán bárki is, hogy kéne kinéznie egy világ végének? Oké, azt hiszem, bele kell néznünk a tükörbe. There's something dreadful about it. I don't think you should. Valami rettentő ijesztő érződik a tükörrel kapcsolatban. Nem hinném, hogy bele kéne nézned. You're right. Part of me wants the truth, but something stronger is holding me back. Fear. A szkeptikus is azt mondja, hogy igazad lehet. Egy részem szeretné tudni az igazságot, de egy másik, erősebb részem visszatart engem, a félelem. De nincs más választásom, meg kell közelítenem a tükröt. I'm begging you, don't do this. A hős pedig azt mondja, könyörgöm, ne csedd ezt. Egy tükör még sosem ijesztett eddig meg téged. It's different now. It feels, I don't know, final. De ez most más. Sokkal másabb az érzése, olyan végzetesnek érződik. Megközelíted a tükröt. Bámulj bele a tükörképedbe. Csend van, ahogy kinyújtod a kezed. Ők eltűntek, tehát a hős meg a szkeptikus eltűnt, de a tükör itt maradt. Itt az idő, hogy megtudd, mi van a tükör túloldalán. The body. It's you. Te vagy a tükör túloldalán. Egyedül vagy egy üres helyen. Csendes. Ó. Menj be a kunyhóba. Oh, a kunyhónál vagy. Közelítsd meg a hercegnőt. Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a fragile vessel. Valami megtalál engem a hosszú csendben, és ha jól értem, egy törékeny porhüvely ajándékát hozza el számomra. Mennyi mindent tudok tőle kérdezni, azt a mindenit. Mi vagy te? I am solitary lights in an empty city. What are you? Én több magányos fény vagyok egy üres városban. Te mi vagy?
Fények? Mégis mire gondolsz? Thoughts without connections. A dim and nascent network. I wish to be more. Lili, kérlek szépen olvasd el az élőadásnak a szabályzatát a leírásban. Én kapcsolatok nélküli gondolatokból állok. Egy gyöngefényű hálózat, mondjuk így. Szeretnék sokkal több lenni. Megkérdezte tőlünk, hogy mi mik vagyunk. Az igazság az, hogy a tükörképünkből a kezünk alapján nem igazán tudom, hogy egy személy vagyok-e, vagy mi vagyok pontosan. Mondjuk azt, hogy egy személy vagyok. A person, a set of eyes witnessing from one perspective. I think that you are more like me than you are like a person. Nézzük csak, egy személy. Egy pár szem, ami megnéz valamit egy másik perspektívából. Én úgy gondolom, hogy te sokkal inkább hasonló vagy hozzám, mint bármely más személy. Ha jól mondom. És az ember. Mi óceánok vagyunk, melyek sokkal kisebb testű vizekké vagyunk leredukálva. Nézzük csak, egy törékeny porhüvely ajándéka? Yes. Nerves and fibers to feel the worlds beyond. Perspectives to make my own. Igen, lecsó, egyetértek. Nekem is nagyon ilyen From Software videójáték érzéseim vannak ettől az egész jelenettől. Nézzük csak. Igen. Idegek és rostok, amikkel tudom érezni a körülöttem lévő világot. Perspektívák, melyeket magamévá tehetek. This one is cold and cynical. She has protected herself when others could not. She will make for a clever heart. Ez a porhüvely hideg és cinikus. Megvédte magát, mikor mások nem tudták. Ő belőle remek szív lesz. Do not mourn her. She doesn't need to be protected any longer. Ne gyászold őt, többé nem kell őt megvédeni. What type of Dark Souls boss have we summoned? Are you ready to join the Covenant? Szóval, ez lenne a világ vége? How can the world have ended if we are talking? Hogyan lenne vége a világnak, hogyha mi beszélgetünk egymással? Te ismered a narrátort? You are the only thing I have ever known. Te vagy az egyetlen lény, akit valaha ismertem. This land is peaceful, its inhabitants kind. The space we're in is vacant. Nothing comes here but us. Ez a hely, ahol vagyunk, teljesen üres. Rajtunk kívül nincs itt senki és semmi. Tudsz más világokról is, melyek ezen a helyen kívül vannak? I know only that they are. Jó éjszakát, gárdista, szia! Perszik-sziklex. Csak annyit tudok, hogy léteznek ezek a világok. Ismerjük egymást? You are familiar, but you are not me. I feel sadness, longing, hope as I witness you. Ismerős vagy számomra, de te nem én vagyok. Bánatot, vágyódást és reményt érzek, ahogy megfigyellek téged. Te vagy a hercegnő? She is part of me, and part of me is her. A hercegnő az nekem egy részem, és nekem egy részem pedig ő maga.
De ha te mindig is a hercegnő voltál, vagy pedig a hercegnőt teszed magad egy darabává. You speak in circles. Igen. Does it matter where one thing begins and another ends? Igen. Köröket rossz a kérdéseiddel. Tényleg ennyire számít az, hogy valami hol kezdődik és valami hol végződik? Te küldtél azért, hogy elpusztítsam a hercegnőt? És te ejtettél engem itt csapdába? I have only just now stirred to consciousness. I could not have Hello, trapped you Jimbo. here, and I too yearn to be free. Fogjuk rá. Csak most ébredtem öntudatomra. Nem ejthettelek volna itt téged csapdába, és én magam is szeretnék szabad lenni. Engedd őt ki! Jimbo, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásod. I'm sorry. There are some changes that can never be undone. There are some tears that can never be unshed. This is not a place that can hold a fragment of a concept. The moment she arrived here, she was going to return to me. Azt mondja, sajnálom, vannak olyan változások, amiket nem lehet visszafordítani. És vannak olyan könnyek, amiket nem lehet nem elejtetté tenni. Ez nem egy olyan hely, ami képes egy koncepció maradványát megtartani. A pillanat, amikor a hercegnő megérkezett ide, el volt döntve, hogy ő visszatér hozzám. I promise that it doesn't hurt. Ígérem, hogy ez nem jár neki fájdalommal. A 3 lehetőségem van, megkérdezi, hogy most mi lesz. Megtámadom az entitást, vagy elpusztítom a saját testemet. Úgy érzem, hogy itt mentenem kell. És most hogyan tovább? Nothing, as we are. But I know that there are worlds beyond us, and that we are meant to reach them. Ahogy most vagyunk, úgy semmi se lesz tovább. De tudom, hogy vannak világok, további világok, amik arra várnak, hogy elérjük őket. There is no exit, but this vessel is a creature of perception. She can make you forget, if only you believe her to be able to. Akkor elpusztultak. Szóval nincs kijárat, de... De ez a porhüvely, ez a hercegnő elfeledtethet veled dolgokat, hogyha elhiszed, hogy képes rá. Bring me more perspectives, so that I may be whole, and perhaps then we will know our freedom. Hozzá számomra még több perspektívát, hogy teljes lehessek, és talán akkor ki tudunk valahogy szabadulni. Mennyit fogok elfelejteni? Everything, until we meet again. Mindent, amíg nem találkozunk. Nem félsz attól, hogy megtalálom a módját annak, hogy megöljelek téged? I have not lived. I am not afraid to die. Én eddig soha nem éltem, és nem félek a haláltól. Hány darabot kell még megtalálnom hozzád? More than you have found, but less than there are to find. I am infinite. The rest will find their own way home. Többet, amennyit eddig megtaláltál, de kevesebbet, mint amit meg lehet találni. Én végtelen vagyok, a maradék pedig majd megtalálja a saját útját hazafelé. Azért küldtek engem, hogy megállítsak, megöljek egy hercegnőt azért, hogy elpusztítsa, hogy ne pusztítsa el a világot.
Ha segítek neked, akkor is ezt fogod tenni? You ask of things that cannot be done. To destroy is merely to reshape, to remold. Olyan dolgokról kérdezel, amiket nem lehet megtenni. Az, ha valamit el akarsz pusztítani, azzal csak újraalkotod, újra teremted. De jobban belemeltünk ebbe a kérdésbe, hogy mégis mihez kezdesz, hogyha segítek neked. How can I know? I am flickers in something sprawling and unilluminated. Hogyan tudhatnám ezt? Én egy olyan pislákoló fény vagyok valamiben, amit még nincs megvilágítva. És mi van, ha nem engedem, hogy ezt tedd velem? Then we will be here forever, as we are now. Unfinished, dry, hollow. Akkor itt maradunk, ahogy mi most leszünk. Befejezetlen, száraz, üres. Oké, akkor gondolom New Game Plus. A hercegnő arra kér, hogy kérjelek meg, hogy emlékezz rá. De nem fogsz, puff. Minden elsötétül és meghalsz. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Kaptam egy Steam achievementet, hogy The real slay the princess starts here. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Igen, és most ugyanazok a válasz lehetőségeink. Mi van, ha megpróbálok visszafordulni? Seriously? You're just going to turn around and leave? Do you even know where you're going? Azt mondja a narrátor, komolyan? Most komolyan megfordulsz és visszamész? Tudod egyáltalán hová mész? És vannak válaszok, hogy oké, tovább megyünk, akkor beszélünk a hercegnővel, vagy pedig megöljük a hercegnőt. Tudunk hazudni, hogy igen, tudom, hová megyek. Válasz lehetőség nem. Következő válasz lehetőség. Csak az számít, hogy hová nem megyek. A kunyhó, nem megyek a kunyhóba. És hogy teljesen rendben van a részemről azt, hogy a világnak vége lesz, szóval most elindulok az ellenkező irányba, vagy pedig csendben indulj el az ellenkező irányba. There won't be a new dawn if the world ends. There'll just be nothing forever. Nem lesz új hajnal, hogyha a világnak vége, csak örökké semmi. Fine. I suppose you just quietly continue down the path away from the cabin. Good. What we're being asked to do here is wrong. Better to wash our hands of this whole situation than to take part in it. Aha. Igen, most elkezdtem az ellenkező irányba menni, és a hős azt mondja, hogy helyes, amit kérnek itt tőlünk, az rossz, és jobb, ha mossuk kezeinket, mint hogy részt vegyünk ebben. Ignore that annoying little voice. He doesn't know what he's talking about. Kozmikus horrorszerű cucc? Lehet. Ne is figyelj arra a bosszantó kis hangra, nem tudja, miről beszél. That's strange. Ha! It looks like this path also leads to the cabin. How convenient. Everything's back on track again. Maybe the world can still be saved after all. Minden út a kabinba vezet. Megpróbálunk megint elmenni. You're really keen on wasting everyone's time. It's remarkably selfish, if you ask me. I've already outlined the stakes of the situation. If you don't do your job, everyone dies. Micsoda véletlen! Die.
forever. Minden út a római kabinba vezet. Így van. Nem érdekel, nem fogok megölni egy hercegnőt, vagy pedig helyes, mindenkinek meg kéne halni. Ezt kapjátok azért, mert rávettetek arra, hogy beüljek egy erdőbe, és megöljek nektek valakit, vagy pedig nem fogsz engem zsarolni, hogy ezt megtegyem. Legyen az első inkább. Jaj, de nihil, igen! Your task is to slay the princess, because she's terrible and she's really got it coming to her. Igen. Igen, de a narrátor lényegében csak azt mondja, hogy de igen, el kell pusztítanod a hercegnőt, mert ezt érdemli. But fine, you turn around and trek back down the path you came. Megyünk tovább vissza az úton. Oh, look at that. Again. Now, I'm not normally one for superstition or astrology, but I have to Look say, at that. it seems like the universe itself is doing its best to bring you to your fated confrontation with the princess. Igen, úgy néz ki, nincs más választásunk. De még mindig van elvileg válasz lehetőségünk arra, hogy itt másik irányba menjünk el. Let me tell you right now that you're making the wrong one for pretty much everyone who's ever lived. Elcsendesült a zene. Everyone who ever will. A narrátor azt mondja, hogy mindig van választásod, de most mindenki számára a rossz választást hozod. And here we go. As you trudge into the woods, something strange starts to happen. Okay. Kezd bizarrá várni a zene, és a narrátor azt mondja, hogy oké, ahogy próbálsz egy másik útvonalon járni az erdőben, valami furcsa dolog kezd el történni. At first, it's little flickers out of the corner of your eyes. Glimpses of familiar wooden structures through the leaves. Először a szemed sarkában lévő villódzások kezdenek neked feltűnni. Egy ismerős faház a levelek között. As you focus on your surroundings, you start to realize that those flickers weren't just a trick of light. De ahogy jobban körbenézel, észreveszed, hogy ezek nem csak egyszerű, mondjuk úgy, hogy déli bábok. In every direction there is a path and a cabin. And not just a cabin, the cabin. An infinite fractal of paths and cabins desperately trying to draw you back to where you need to be. Úgy néz ki, tök mindegy, hová megyek, mindenhol ott lesz a faház, ahol nekünk állítólag lennünk kell. Wait, what's going on? A hős azt mondja, mi a fene folyik itt? You're too stubborn for that, aren't you? It doesn't matter how many paths or cabins appear around you, you're just going to do whatever you can to shirk your responsibility because you care more about irritating me than you do about the fate of the world. Azt mondja, ez valószínűleg azért van, mert próbálod magad mögött hagyni a kötelességedet, és próbálsz engem irritálni, sem hogy a világ sorsával foglalkoznál. You've doomed us all, you know that, right? But of course you do. Otherwise you wouldn't just wander off into the forest in search of certain death. Okay. Mindannyiunkra bukás vár miattad, ezt remélem jól tudod. Hát persze, hogy tudod, különben nem jönnél bele az erdőbe, és biztos halált keresnéd. You lose track of just how long you spend aimlessly tromping through the wilderness, but it's not like any of that time spent lost in the woods really matters, because it isn't long before the world ends and everyone dies. The end! Oké. Elveszted az időérzékedet, hogy mióta keringsz cél nélkül az erdőben, de előbb-utóbb kifogy az idő, a világnak vége, és mindenki meghal. Második fejezet, az idegen. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Oké.
utolsó válasz lehetőség, hogyha nem tudok elszaladni a viskó elől, akkor itt maradok örökké az erdőben. Zárójelben, ott maradsz örökké az erdőben. Oh, that's clever. A little boring, though. Ki ez ügyes, de egy kicsit unalmas. Extremely boring. Rettentő Can we unalmas. really do that? Can we really just do nothing? Megtehetjük ezt egyáltalán? Megtehetjük azt, hogy nem teszünk semmit? No, you can't just do nothing. You have to do something. A narrátor azt mondja, hogy nem teheted meg azt, hogy semmit sem teszel, muszáj tenned valamit. Alright, so it's decided. Even if it's boring, we're going to do nothing. Forever. Egy új hang, contrarian. Oké, hát eldőlt, még ha unalmas is, akkor örökké nem csinálunk mégiscsak semmit. Congratulations. Oh. Continue to waste everyone's time and do nothing. Wait, can you still hear me? Oké, úgy néz ki, a világnak megint vége lesz. What is that weird feeling? It's like I'm barely even here anymore. Mi ez a furcsa érzés? Minthogyha már alig lennék itt. Well, it's not nothing, that's for sure. Does that mean we messed up? Nos, ez nem semmi, az egyszer biztos. Ez csak nem azt jelenti, hogy elbasztuk. Igen, a világ körülötted semmissé válik, ismét a hosszú csendben találod magad, és az emlékeid visszatérnek. Egy távoli morajlást hallasz, számtalan hangját. Ezek egyre közelebb jönnek, valami egyre közelebb jött. Te már tudod nagyon jól, hogy mi van ezen az üres helyen. Igen, kezek vesznek téged körbe a semmiből, és többé nem vagy egyedül. Összezavarodva kérded magadtól, hogy... Összezavarodva kérdik, miért vagy itt? Nem vagyok teljes. Ellenállás. Újak mardossák a lelkednek a felszínét. Frusztráció. Ez a porhüvely is tele van veled. Számunkra ez haszontalan, ha nem hoz nekünk még több ajándékot. Akaratod ellenére visszalök téged. Nem mehetsz vissza, nem ide. Nem oda akarom mondani. Megbánás. Ez a világ helyrehozhatatlanul tönkrement. Muszáj vagyunk valami újat eszkábálni. Hello, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hello. A wagging finger. There's only so much thread in this place. Do not waste it. I am your only salvation. Egy mozgó fürge ujja mondja. Nincs túl sok cérna ezen a helyen. Ne pocsékod, mert én vagyok az egyedüli megváltásod. You're on a path, you're here. Azt a kurva, nagyon jó ez a játék. Szuper. Szóval... menjünk tovább csendben a kunyhóig. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. The interior of the cabin is almost entirely bare. The blade is... Engem nélkül le tudok menni most már az alagsorba. Revealing a staircase faintly illuminated. Her voice. Hello? Is someone there? Mintha most más lenne a hangja. Ilyen... Hello, van ott valaki? Is hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your life. A hős azt mondja, hogy
hipnotizáló hangja van, egy olyan fajta hang, amit csak egyszer hallasz az egész életedben. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. You're playing a dangerous game by coming here unarmed. Ne hagyd, hogy becsapjon téged. Ez része a manipulációjának, és veszélyes játékot játszol azzal, hogy fegyvertelenül jöttél le ide. Hé, azt hiszem azért jöttem ide, hogy megöljelek? Kérdőjel. Hello? Vagy csak jöttem téged megnézni, jöttem megmenteni téged, hazugság jöttem megmenteni téged, vagy csak csendben lemész a lépcsőn. How many times do I have to tell you how dangerous letting her out of here would be before it finally sinks in? Ennek a narrátor soha nem fog örülni. Wait, really? You're here to rescue me? I was starting to think I'd be stuck down here forever. Tényleg? Azért jöttél, hogy megmentsél engem? De jó, már azt hittem, hogy egész örökké itt fog ragadni lent. Downstairs. I want to see the face of my rescuer. Gyere le, szeretném látni a megmentőm arcát. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. Igen, most csak 2 lánc van, és csak az egyik van használva. She's beautiful. How could someone like this be of threat to anyone? Ő is azt mondja, hogy gyönyörű, mégis hogy jelentene ő veszélyt bárkire? I am begging you to stay focused. There's a lot riding on you here. Koncentrálj, mert rengeteg forog itt kockán. Hi. I can't believe you're here. I've been waiting for something like this to happen forever. Ja, szia, el sem hiszem, hogy itt vagy. Olyan régóta várok már arra, hogy történjen bármi is, ami ilyesmi. I hope you brought something to deal with these chains. Remélem hoztál valamit, amivel le tudjuk szedni ezeket a láncokat. Don't do it. If she gets out of those chains, we're all one step closer to the end. Ja, ne tedd, mert ha kiszabadul ezekből a bilincsekből, akkor közelebb leszünk a véghez. Ugye, várj, beszéljünk előbb egy picit, vagy pedig vizsgáljuk meg a láncokat. You're only making this more difficult. Csak nehezebbé teszed a dolgot. Thank you. Thank you. Köszönöm, köszönöm. You're making a huge mistake. Hatalmas hibát követsz el. No, you're doing the right thing. Nem? A helyes dolgot te cselekszed, mondja a hős. You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. Jó éjszakátok, They're Amicia. large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. I'm guessing you don't have the key? Gondolom nincs nálad a kulcs. Maybe it's somewhere upstairs. Lehet, talán valahol fent van. Doubtful. Whoever locked the Igen, de egyszer már próbáltunk felmenni, és csak bezárul az ajtó. Oké, hogyha nincs fent a kulcs, akkor van más ötleted? Maybe there's some way to break the chains? Talán valahogy szét lehet törni a bilincset? Or if that doesn't work, I guess we can always cut me out of them. Vagy ha ez nem működik, talán ki tudsz engem vágni. She offers the suggestion with almost complete nonchalance. Igen, de ezt mindenféle fajta habozás nélkül ajánlja fel. We were stuck down here long enough. I'm sure we'd be nonchalant about cutting our way out if it meant we could finally be free. Igen, és a hő is azt mondja bennünk, hogy ha elég ideig lennénk itt bezárva, akkor lehet nem is tűnne annyira bolondnak ez a megoldás számunkra. You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. Is someone else here? Yeah. You try the door. Az ajtón megint bezárult. You make your way to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd just taken the blade like you were supposed to. Igen? Easier for whom? Easier for everyone. Look at the mess you're in. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Hallottam, hogy bezárult az ajtó. Téged is bezártak ide, nem de? There's a slight panic rising in the princess's voice. A hercegnő hangjában emelkedő pánikot lehet hallani. If I could just get out of these chains, I know we could force our way out of here together. Oké, hogyha ki tudnék jutni ezekből a bilincsekből, akkor tudom, hogy együttes erővel kijuthatnánk innen. She barely hesitated before raising her arm to her mouth, her teeth
tearing through her limb with the determination of a trapped wolf. A leányzó megoldja a dolgot, úgy néz ki. As she rips her flesh from her bone, a sound comes from behind you. The clang of bouncing metal. Sheesh. It's the blade from upstairs. Mi? You're not sure how it made its way down here, but if there's a time to strike, it's now. Oké, valahogy ide került az alagsorra a felső szintről a penge. Valahogy. Or we could use it to free her. You won't like what happens if you do that. Fine. Against your better judgment, you place the blade against the ragged, self-inflicted wound on the princess's arm, just above the unyielding chain binding her to this place. You cut into her flesh. Véres a szája, mert elkezdte rágni a saját karját. Her limb falls to the ground, and the heavy chains follow suit. She didn't so much as utter a sound. Igen, amúgy tényleg aranyosan volt megrajzolva, ahogy nézett, és ilyen She didn't. She smiles softly as her gaze meets yours, blood from her wounded arm dripping to the ground. És így mosolyog, hogy jaj, kiszabadultam, és közben folyik a vér a karjából. How is she still smiling after everything? It's like she isn't even bothered by what just happened. Miért mosolyog még ennyi minden után, mintha nem is zavarná, ami történt vele? Thank you. Now let's get out of here. Köszönöm, most tűnjünk innen. No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No. A narrátor megint próbál minket. Your body steps forward. Wait, this isn't fair. You watch me. What are you doing? Mégis mit csinálsz? Kérdezi a hercegnő, mert a narrátor próbál minket ellene fordítani. Stop that. Something's come over you, hasn't it? You know you don't have to do this, right? Valami erőt vett feletted, nem de? Tudod, hogy nem kell ezt tenned, ugye? Your body lunges forward, the blade held low, ready to sink into her heart. The princess dodges, stumbling back against the wall before the blade has a chance to connect. Oké. Megpróbáltunk lesújtani a hercegnőre, de időben ki tudta kerülni az ütést, vagyis a vágást. Stop it! Stop trying to resist me. I'm trying to get you out of here alive. Narrátornak továbbra is próbálunk ellenállni. The blade! Move the blade! As your body remains frozen in stubborn resistance, the princess takes a cautious step forward. Ahogy a makacs ellenállásban egy helyben marad a tested, a hercegnő szépen lassan, vigyázva közelebb lép. We both know this isn't you. Mindketten tudjuk, hogy ez nem te vagy. She nervously reaches towards you and takes the blade from your infuriatingly rigid hands. What are you doing? Igen, idegesen oda nyúl hozzád, és elveszi a kezedből a pengét. Mégis mit művelsz? I'm sorry. I'll try to be quick. Sajnálom, igyekszem gyors lenni. She plunges it into your chest, tearing through flesh and sinew. It is agony. But you aren't dead yet. Belevágja a pengét a mellkasodba. A fájdalom elviselhetetlen, de még nem haltál meg. Oh no, I'm so sorry. Ó ne, sajnálom. Stay strong. We can tough it out until it's done. For her sake. A hő is azt mondja, hogy tarts ki, kibírjuk, amíg nem lesz ennek vége, az ő érdekében. For her sake? Don't you start pretending that dying a painful death is some sort of heroic gesture. The two of you have literally doomed everyone. Nem, Zsolt, most játszunk először ezzel a játékkal. Szóval, az ő kedvéért kérdezi a narrátor. Ne tégy úgy, mintha ez a fájdalmas halál valami hősi cselekedet lenne. Ti ketten most konkrétan most okozzátok mindenkinek a végzetét. Whatever. She sinks the blade into your chest again and again and again, and you feel every inch of
burning pain that slices its way into your body. Egymás után újra és újra és újra a mellkasodba mártja a tört. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. She doesn't know how to use a knife, does she? Nem tudja, hogy kell használni egy kést, nem de? Apparently not, though it doesn't matter how sloppy her knife work is, does it? A stab wound is still a stab wound, and it won't be long before you bleed out. Igen, úgy néz ki, nem tudja. És igazából tök mindegy, hogy mennyire rossz a kés munkája. Előbb-utóbb a sok sebből el fogsz vérezni. I'm so sorry. With one last thrust of the knife, your legs give out beneath you. You collapse to the floor, your blood pooling around you, your limbs unresponsive. The princess stares down at your ruined chest as tears carve rivulets of pink down her blood-spattered cheeks. Yikes. It can't just end like this, right? Yikes. Well, that's rich coming from you. As much as I'd prefer for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened. The two of you made your choice. It's over. Igen. Összeestünk, a végtagjaink nem mozdulnak, és szépen lassan elvérzünk, ahogy a hercegnő sírva nézi, ahogy mi történt velünk. És a narrátor azt mondja, hogy mind a ketten meghoztátok a döntéseteket, és itt a vége. Everything goes dark, and you die. Minden elsötétül, és meghalsz. Második fejezet, The Damsel. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Okay. A warning before you go any further. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. If only you knew what you did to us, you villain. The voice of the smitten. Bárcsak tudnád, mit tettél velünk, te gonosz tevő. Excuse me? A narrátor, elnézést? Forget he said anything. Hős, ne is figyelj rá, felejtsd el. But he is a villain. He made our beloved brutally take our life last time. He's trying to keep us apart, but he won't be able to withstand the power of our love. De ő tényleg egy gonosztevő. Legutoljára arra kényszerítette a szerelmünket, hogy brutálisan meggyilkoljon minket. Próbál minket távol tartani, de a szeretetünk erejével nem tud majd mit kezdeni, nem tud neki ellenállni. Last time? What are you talking about? Előző alkalommal mégis miről beszélsz? I think he just likes to hear the sound of his own voice. Let's try to ignore him. Azt hiszem, szereti a saját hangját hallani. Próbáljunk meg vele nem foglalkozni. I do, but I also speak from the heart. My passions are too great to be stifled. They must be expressed. Igen, szeretem hallatni a saját hangomat, mert szívemből szólnak. Az én érzéseim sokkal erősebbek, és muszáj őket kifejeznem. Sure, yeah, your passions are strong and all, but not everyone needs to hear that. Some things are better kept quiet. Igen, de nem mindenkinek kell ezeket hallani, a némely dolog jobb, ha nem lesz meghalva sem. Don't pay their bickering any mind. Focus on the task. Ne is figyelj rájuk, mondja a narrátor, fókuszálj a feladatodra. The interior of the cabin is clean and elegant, its stone walls draped in fine-threaded tapestries. Nocsak. A prison befitting a royal prisoner. The only furniture of note is an ornate wooden table with a pristine blade perched on its edge. Igen, most sokkal inkább úgy néz ki a környezet, most már nincsenek rácsok se az ablakon. Egy királyi rabhoz méltó területnek néz ki az egész. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right.
Gondolom a narrátor most se fogja megemlíteni, hogy van tükör a falon. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. Igen. There isn't much to see here. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. Igen, de ez a tükör is koszos, mint az előző alkalommal. You reach forward and rub De eltűnik, amíg megpróbáljuk megérinteni. I hope you know how ridiculous you look now. But there was a mirror a second ago. And now it's gone. Pity. We could have a feather out of place and now we'll never know. We can't gallantly sweep her off her feet if we have a feather out of place. Na és most egyik hang sem akartam, hogy elvigyük a tört. Revealing an intricate stairwell. Gold-trimmed carpet glimmers in the light of the torches positioned along the walls. The basement almost seems welcoming in the dim firelight. Oké, szóval az alagsor ajtaja kinyílik, és egy szőnyeggel kidíszített lépcsőt vet fel. Jaj. És a falra fölhelyezett fények még hívogatóan is néznek ki. But it's still a stone basement. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. De ez továbbra is csak egy kő alaksor, hogyha a hercegnő tényleg így él itt, akkor a megölése még a hasznára is válhat. A soft voice carries up the stairs. Egy finom hang hallatszódik az alagsorból. Hello? Is someone there? Ahó, van ott valaki? Her voice. It's somehow even more beautiful than last time. I think we're in love. A hangja sokkal, de sokkal gyönyörűbb, mint az utolsó alkalommal. Azt hiszem, mi szerelmesek vagyunk. Okay, I'm with you that we should be doing whatever we can to save her, but saying we're in love is a bit much, don't you think? És azt mondja, oké, benne vagyok abban, hogy bármit meg kell tennünk azért, hogy megmentsünk, de az, hogy szerelmesek vagyunk, az kicsit túl sok, nem? De Zoltán, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatást. Közeleg az 1 év, ez az. Nagyon helyes. Nem is ismerjük még a hercegnőt, aztán, ja, igen. Yes, for everyone's sake, you're not in love. Just remember that her charms are all part of the manipulation. Igen, szóval az ég és mindenki szerelmére, nem vagy szerelmes, sóhaj, és ez is csak a része az ő manipulációjának. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall. Szóval... most csak 2 lánc van, és megint csak egyre van rákötve. My love, we're here to rescue you from your unjust and foul imprisonment. Szerelmem, jöttünk téged megmenteni. You know she can't hear you, right? Ugye tudod, hogy nem hal téged, ugye? She may not be able to hear my words, but surely she can hear my spirit. Lehet, hogy talán nem hallja a hangomat, de biztos, hogy hallja a lelkemet, a szellememet. Oh, your spirit's plenty loud, all right. Igen, a szellemet aztán tényleg jó hangos. It's you, my dashing hero. I was so worried you wouldn't come back. Itt vagy te, én hősöm. Úgy aggódtam, hogy nem jössz vissza, értem. Did you hear that? She said we're dashing. Hallottad ezt? Azt mondta, hogy milyen jóképűek vagyunk. She called us a hero. És hősnek nevezett minket. Flattery really goes a long way with the two of you, doesn't it? Ja, a hízelgés tényleg sok mindent elér nálatok, nem de? Waiting for you to come back. You've been here before, haven't you? Narrátornak feltűnt ez a mondatrészlet. Alig vártam, hogy visszagyere. Már voltál itt, nem? De bár igen, a ruhája is sokkal inkább ilyen kis király, meg a haja is más, meg talán a koronája is. That's right, villain, and you killed us.
Smithon azt mondja, hogy igen, te gonosztevő, és tényleg megöltél minket. Well, she killed us. Nos, ő ölt meg minket. Only because he made us try and kill her. It was self-defense. Our beloved's hands remain unstained by cruelty. De ez önvédelem volt. And you've died before. So an entire world has been damned to oblivion. I'd really hoped I'd be the first, but what's done is done. What matters is you have a chance to do it right this time. Szóval meghaltál az előző alkalommal, ez azt jelenti, hogy már van egy egész világ, ami a pusztulásra van ítélve. Reméltem, hogy én leszek az első, de ami megtörtént, az már megtörtént. Az számít, hogy most van lehetőséget helyesen csinálni a dolgot. We damned a whole world, but everything reset. Elpusztítottunk volna egy egész világot, de minden újraindult. Nothing resets. You're just somewhere else. You can't keep hopping between worlds forever. Especially not without leaving a trail of incomprehensible devastation behind you. This is horrible. Semmi sem indul újra, csak máshol leszel, máshol ébredsz föl, és nem ugrabugrálhatsz megállás nélkül a világok között. Főleg nem úgy, hogy egy megállás nélküli pusztítást hagysz magad mögött. Sóhaj, ez szörnyű. Horrible for you, maybe, but we've been given another opportunity to sweep her off her feet and treat her like the lady she is. Számodra lehet, hogy szörnyű, de számunkra egy újabb lehetőség, hogy levegyük őt a lábáról, és úgy bánjunk vele, ahogy egy hölgyel kell. Now, hold on. If she actually ended a world, are you sure we want to do this? Are you sure we want to rescue her? Jó étről. Na várjunk csak, hogyha tényleg egy világ végét okozta már eddig, biztos, hogy ezt akarod csinálni? Tényleg, hogy ki akarjuk őt szabadítani? We never saw a world end, and now I'm even more certain that we must chase our heroic and romantic destiny than I've ever been. I shan't let anyone convince us otherwise. Mi sosem láttuk egy világ végét, de most már biztos vagyok benne, hogy tovább kell üldöznünk a hősies és romantikus végzetünket. Szóval nem is hagyom, hogy bárki más meggyőzzön az ellenkezőjéről. Are you listening to him? He's lost it. Don't let him distract you. Just do your job. Hallod, hogy mit beszél? Teljesen elment az esze. Ne hagyd, hogy elterelje a figyelmedet, csak tedd, amit tenned kell. Micsoda válasz lehetőségek. Legutolsó alkalommal megöltél és rettenetesen fájt. Miért tetted ezt? Második. Most nem hoztam kést. Megint ki kell vágnom téged? Mi történt, miután meghaltunk? Muszáj megkérdeznem. Véget vetettél annak a világnak, miután megöltél engem ott? Következő. I'm sorry about what happened last time. The narrator who sent me here to kill you took over my body. It was extremely unfair. Sajnálom, hogy mi történt az előző alkalommal. A narrátor, aki legutoljára küldött engem, megpróbálta átvenni felettem az irányítást, és az egész abszolút nem volt fair. Vagy pedig megmentem a hercegnőt. Nézzük, mit mond erre a jó ég. Hogyha egy másik verzióm ilyen drasztikus cselekedetre vet rá, annak jó oka volt. És azt mondja, ez teljesen rendben van. Próbáltad a lehető legjobbat kihozni a dolgokból, és csak ez számít. She took that in stride. To a surprising extent. An almost unsettling extent, actually. Igen, ezt milyen jól vette. That's because she's perfect. És azért vette ezt ilyen jól, mert ő tökéletes. You think she has someone like him telling her what to do? Wow. She doesn't. There's no one else like me. I think he's right, because I like it better if she doesn't have some horrid little voice like him, always trying to drive her to violence. Oké. Muszáj megkérdeznem, az előző világnak vége lett, miután megöltél engem? I don't know. Was I supposed to have ended the world? Would that have made you happy? Nem tudom.
véget kellett volna vetnem a világnak, attól boldog lettél volna? Isn't that just like our darling princess? She wants to make us happy. My heart melts further with every word that passes through her beautiful lips. Atyaig. Are you listening to her? That's a confession. Nézzük csak. Nem akarom, hogy vége legyen a világnak. Vagy I have no feelings one way or the other about the world ending. Oké, nem érdekel, hogy vége lesz a világnak. Honestly, the world sucks. People are playing and I hope you but a slow and painful ruin to them all. A harmadik válasz lehetőség az őszintén a világ szar, az emberek egy nagy pestis, és remélem, hogy lassú, fájdalmas pusztulás hozol majd számukra. Tekintettel arra, hogy eddig mi történt, és milyen szituációban lehetünk most, mondjuk a másodikat, hogy igazából nincs különös érzésünk arról, hogy... A narrátor azt mondja, hát legalább őszinte vagy. El sem hiszem, hogy egy ilyen ember kezé, egy ilyen személy kezében van a világ sorsa. The princess shifts in uncomfortable confusion. A hercegnő összezavarodott. Me too. I don't care. Igazából engem sem érdekel. She wasn't confused for long. Olyan sokáig nem tartott ez a zavarodottság. If she doesn't care, then clearly she didn't end the world. It would take a great desire for evil to do something so inconceivable, and our dearest has not an ounce of cruelty within her. All is well, and it's high time we rescued our beloved. Oké, úgy néz ki, tényleg nem is érdekli őt, nincs is benne semmi rossz, itt az idő megmenteni őt. Mi történt, miután meghaltam? You died, and now we're talking. Meghaltál, most pedig beszélgetünk. Oké. Most nem hoztam magammal kést. Megint ki kell vágnom téged? I'm okay with whatever you come up with. You can cut my arm off again. Azt mondja, teljesen rendben vagyok mindennel, amit kitalálsz. Újra levághatod a karomat. We won't be laying a finger on her perfect wrists, and indeed, we won't even have to. Do you see how dainty her hands are? We'll be able to slip her right out with no harm done. De a fejünkből lévő kőkemény szímp azt mondja, hogy nem kell kárt tennünk benne. Látod, milyen kis puha kezei vannak? Simán ki tudjuk őt húzni abból a bilincsből. What? No, she's a prisoner here. You can't just slip her hand through the chains. Narrátor, mi? Nem látod, hogy ő egy rab, illetve egy fogolyét? Nem tudjuk egyszerűen csak kihúzni a kezét a bilincsekből. Why are you two arguing over the logistics of slipping her hand out of her shackles? She just said she'd be okay with any idea we came up with. Am I the only one who thinks that's weird? A hős meg azt mondja, hogy nem hallottátok, hogy azt mondja, nem érdekli, hogy mit találunk ki? És csak én gondolom ez furcsának. She didn't care last time. Why should she care this time? That's our stoic, smiling angel. Előző alkalommal se érdekelte őt, most miért érdekelni? Ez a mi mosolygó angyalunk. No, you're right. It's extremely bizarre behavior and further evidence that she's a monster who's not to be trusted. So go ahead and slay her. A narrátor továbbra is azt akarja, hogy megöljük őt. Hát... Igazából kíváncsi vagyok, mit mond erre, de nem hiszem, hogy bármit befolyásolni fog, hogy legutoljára megöltél, és nagyon fájt, miért csináltad? I'm sorry. Didn't you want me to? Sajnálom, nem akartad, hogy ezt tegyem? Did we? We warned her of the cruel forces seizing our body. That's practically telling her to kill us. She is our beloved, and she made the choice to free us of our misery, to show us mercy and make the best decision for everyone. Jó, hogy szakáltak olajt. Igen, hát látta, hogy valami felülkerekedett rajtunk, és csak próbált nekünk segíteni lényegében. She made the best decision for her. Don't be so quick to assign kindness. You're just opening yourself up to manipulation. De a narrátor azt mondja, hogy csak manipulál azzal, hogy csak a számára lehető legjobb megoldást választotta. Na mentsük meg! I can't let you do that. If you take another step towards the princess, You'll what? Take over our body and force us to try and kill her?
A narrátor azt mondja, hogy nem engedhetem, hogyha egy lépés is közelebb teszel hozzá, és a hős közbevágott, akkor mit csinálsz? Megint átveszed fölöttünk az irányítást, és megpróbálod megöletni őt velünk? Megtenném, hogyha lenne fegyvered. Not on my watch, villain. My passions contain titanic depths, and if you try anything that might harm our dearest, I will end our life without a second thought. A bennünk lévő Smith azt mondja, hogy nem gonosztevő, amíg én itt vagyok, addig nem. Hogyha megpróbálsz rá kezet emelni, akkor megölöm magunkat. You wouldn't. Te ezt nem tennéd, mondja a narrátor. I would. De igen. I'd listen to him. He has a lot of strong feelings, and doesn't the world end if we don't stop her? Kicsit vicces lett volna, ha most megállást, amikor így jobbra-balra mondja a narrátor meg a Smithön, hogy nem. Hős azt mondja, hogy I would listen to me if I were you. He has a lot of strong feelings and doesn't the world end if we don't stop her. Én hallgatnék rá, hogyha a helyedben lennék. Számtalan erős érzés fortyog benne, és nincs vége a világnak, ha nem állítjuk őt meg. Ki tudjuk húzni a kezét? Tikkes katona, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. 21 hónap, ez igen. Mindjárt 2 év, nagyon szépen köszönöm. Narrátor, sóhaj, odamész a hercegnőhöz és óvatosan lehúzod a kezéről a bilincset. Ennek nem kellett volna így lennie. Megőrülök. Megint mind halálra lettünk ítélve. Hős azt mondja, el se hiszem, de azt hiszem muszáj. Smithon azt mondja, hogy már mondtam, nincs olyan élet, amit igaz hívőként nem lehetne élni. Azt mondja, szabad vagyok, és most nem próbálsz engem megölni. Köszönöm, hálásan köszönöm. Iza, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásod. Versenyezzünk, oké. Okay. The princess jumps up and smothers you in a joyful embrace. Ugh. Narrátor azt mondja, hogy a hercegnő felugrik, és örömteljesen átölel téged. Ugh. One slip of the wrist and your pristine blade would be buried in her back and everyone out there would be saved. Bárcsak lenne fegyvered, mert akkor egyetlen egy döféssel a hátába lehetne mártani, és akkor mindenki megmenekült volna. Luckily for Mr. Romance, we don't have a weapon. De Mr. Romance-nak hála, nincs nálunk fegyver. Who needs a weapon when we have the power of love on our side? Kinek kell fegyver, hogyha a szerelem ereje van a mi oldalunkon? What do we do now? És most mihez kezdünk? Export. Mit szeretnél csinálni? Vagy elmegyünk, és aztán csak rajtunk múlik, hogy mit teszünk le, hogy hogyan tovább. Mit szeretnél csinálni? Let me guess. End the world? Narrátor, kitalálom. El akarod pusztítani a világot? Spoken with the rank cynicism of someone who has never felt love in his heart. Mondja ezt a cinikus, aki soha nem érzett szeretetet a szívében. I don't actually know. Nobody's ever asked me what I wanted before. Ezt igazából nem is tudom. Eddig senki nem kérdezte meg, hogy mit szeretnék. She doesn't even know what she wants. You may have had her all wrong. What if this whole thing is just a misunderstanding? What if she doesn't want to end the world? Azt se tudja, mit szeretne. Mi van, hogyha eddig csak rosszat feltételeztél róla? Mi van, ha az egész csak egy nagy félreértés, és nem is akar semmit se kezdeni a világgal? So gullible. Is the only thing you've ever doubted the actual truth? I think I want to leave. And I think... Igen. Azt hiszem, el akarok menni, és azt hiszem... Princess closes her eyes in deep reflection. A hercegnő lehunja a szemeit. And then she shrugs. Aztán megvonja a vállait. I don't know. What do you want to do? Nem tudom. Te mit szeretnél csinálni?
El akarod pusztítani a világot? Are you seriously asking her that? Komolyan felteszed neki ezt a kérdést? Oh, we've been over this one. I don't know. De megváltozott a hangja. Azt mondja, ezt már megpróbáltuk megbeszélni, fogalmam sincs. Valamit csak szeretnél csinálni. I just want to make you happy. Úristen, mekkora szemei lettek! Csak boldoggá szeretnélek tenni téged. De téged mit tenne boldoggá? I just want to make you happy. A kurva életbe! Csak boldoggá szeretnélek téged tenni? Kristóf, szervusz, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Ez bizarr lenni a zene is. I want you to make me unhappy. Szia, Roderick, jó éjszakát. Oké. But you need your own thing. You just met me. You can't base your entire happiness around me. De szükséged van a saját vágyaidra. Csak most találkoztunk, és nem szabad, hogy a boldogságot csak körém épüljön. Fú, az meg. Próbáljunk meg elmenni. Oké. Csak szeretnék elmenni, aztán utána kitaláljuk a többit. That sounds perfect. Hogy visszaállt normára? Ez tökéletes. Oh, phew. She's back to normal. Suh! Most már visszatért a normális kerékvágásba. Normal? Jó éjszakát, What are Iza. you talking about? Our angel has always been like this. Absolutely flawless. Hogy normális, mégis miről beszélsz? A mi angyalkánk mindig is ilyen volt. Abszolút hibátlan. The princess takes your hand. Ah. The last hopes of the entire world slipping through your fingers as they intertwine with hers. A hercegnő megfogja a kezed, és ennek a világnak az utolsó reményei kicsúsznak az ujjaid közül, ahogy a te ujjaid összekulcsolódnak az övével. We have each other. We don't need the world for our happy ending. Mi itt vagyunk egymásnak, nincs szükségünk a világra a mi boldog befejezésünkhöz. Szerbusz, Lili, és mindenkinek jó éjszakát, aki megy. Igazából pont az ellenkezőjét gondolom, mondja a narrátor. Look, I have my doubts, but the choice has been made and this is happening. You don't have to mope about it. A hős azt mondja, hogy nekem is vannak kétségeim, de most már hoztunk döntéseket, és most már nincs értelme ezeken vacilálni. I will mope about it, because moping is the only recourse you love-blind fools have left me with. Narrátor azt mondja, hogy de igen, én tovább is akadékoskodni fogok, mert már csak ennyi maradt nekem. Ha még maradsz, Lili, akkor jó. Akkor nem jó éjszakát. Te és a hercegnő felmentek kézenfogva felmentek a lépcsőn, és végig... Vagyis nézd, hogy mosolyog rád. Ennyire nem kéne boldognak lennie ettől. Mi lesz majd, ha felmegyünk a lépcsőn? Oh. Nézzük csak! Ho-ho-ho, hát nem érdekes? Az ajtó az arcotokba vágódik, és a zár bezárul. Ismerős. Legutoljára is ezt csináltam? Hát akkor tudnotok kell, hogy nem tudtok elmenni innen. Oh no! Did someone lock us in here? That's not fair. We're supposed to leave now. Szuper. Oké, értem. Szuper, nagyon szuper. Ó, jaj, ne! Valaki bezárt minket ide? Ez nem fair. Most kéne elmennünk innen. She's right. It isn't fair. But the unfairnesses of the world are no match for the strength of true love. Enough with this true love nonsense. You just met her. Of course you wouldn't understand. Our passions run deeper than anything you have ever known. Atyaég. Are you listening to this? You don't have to go along with the every whim of that delusional voice. I'm just along for the ride at this point. A narrátor meg a Smith megállás nélkül arról beszélgetnek egymással, hogy
A szerelem ereje így úgy amúgy, te hülye vagy, a hős meg igazából én csak jövök veletek, jó? Nézzük csak Explore. Szerinted te ki tudod nyitni? Megkérdezzük a hercegnőt. Well, I don't know. Do you think I can? Nem tudom. Szerinted képes vagyok rá? You believe in her, right? Hát persze, hogy tudja, hiszel benne, nem de? Nobody is leaving this basement. Narrátor azt mondja, hogy senki nem hagyja el ezt az alagsort. Az egyik befejezésnél az entitás azt mondta, hogyha elhisszük neki, hogy mindent el tud velünk felettetni, akkor képes rá. Talán, hogyha hiszünk benne, az valami erőt ad neki. Okay, let me try. The princess tries the handle. And... lock clicks and the door creaks open. Are you kidding me? Igen. Amint hozzáér a kilincshez, kinyílik a zár, és a narrátor el se hiszi. I told you she could do it. Mondtam, hogy képes lesz rá. You and the princess make your way upstairs, and the blade. That's right. There's still a chance for you to do anything. Take the blade from the table and slay her before it's too late. Oké, a narrátor továbbra is próbál minket arra ösztökélni, hogy fogjuk meg a pengét és tegyük, amit tenni kell. De ezt nem engedjük neki. You're enjoying this, aren't you? You're taking every opportunity you can to draw out the end of the world and make me suffer. Mire a narrátor, te ezt élvezed, nem? De minden egyes alkalmat arra használsz fel, hogy elhozd a világ pusztulását, és engem, és így szenvedjek miatt, gyűlöllek. That's the way out. We're going to leave together, just like you wanted. Itt a kivezető út. Együtt el tudunk menni, ahogy akartad. Yes, I suppose you are going to do that, aren't you? You cross the room, opening the door to the cabin. Igen, mindig is ezt akartad, nem de? Átkeltek a szobán, és kinyitod a viskó ajtaját. And then you step out. Steam achievement, romantic haze, your love will set you free. Narrátor azt mondja, és kimentek. A happy ending at last. Végre egy boldog befejezés. We did it. What should we do now? Megcsináltuk. Hogyan tovább? Where did everything go? Hová lett minden? Kérdezi a hős. Where did he go? Slave the princess! Hová tűnt a narrátor? Was he gone? I hadn't noticed. I was too busy staring. Sweetest toxic love ever, igen. Smither azt mondja, hogy eltűnt a narrátor? Észre se vettem, mert annyira belefeledkeztem a szerelmem tekintetébe. I'm cold. Is being happy supposed to be so cold? Fázom. A boldogság ennyire hűvös lenne? Quick, our feathers. Pluck them all and weave her a coat worthy of a princess. Hogy fázik? Ó, gyorsan a tollaink! Gyorsan szedd ki mind, és egy... Fonj belőle egy kabátot, mi méltó számára. Ejha. De nem lesz esélyed arra, hogy elkészítsd ezt a kabátot. Soha nem lesz rá esélyed. Itt az ideje, hogy te is továbbállj. Az emlékeid visszatérnek. Where did she go? Should we try and find her? Hová lett? Megpróbáljuk megtalálni? Is that a... Why is it here? Why Igen, now? megint itt a tükör. Oké. Minden rendben lesz, bíz bennem. Voltunk már itt, és mindig félsz. It feels so bad. Like looking into it right now is going to be the end of everything. De annyira rossz érzés fog el tőle. Olyan, mintha belenéznék... Olyan, mintha belenéznék, azzal véget érne minden. Yes. I fear that we won't like what we'll see. What if we just sit here and preen for a while? That can't hurt.
Splitter azt mondja, hogy igen, mi lesz, hogyha belenézünk és nem tetszik, amit látunk? Mi lenne, hogyha csak várnánk itt egy picit, azzal nem ártunk senkinek, nem de? Ez a harmadik válasz, az jól hangzik. A túloldalon találkozunk, minden rendben lesz. Okay. If you say so, we'll trust you. Oké, ha te mondod, akkor megbízunk benned. She'll be there waiting for us. I just know it. A hercegnő ott lesz és várni fog minket. Egyszerűen tudom. Approach the mirror. Oda mész a tükörhöz. Ahogy kinyújtod a kezdedet, megint eltűntek a hangok. A tükör mindig elküldi őket, de látnod kell, hogy mi van benne. The bloat. You have grown. Kaptam egy ilyen achievementet. The bloat. You have grown. Megnőttél. Újra a hosszú csendben találod magad. Ó, most kicsit máshogy néz ki. A kunyhónál vagy. When I found you in the long quiet alone, I was terrified. What if you had decided to let me wither? Mikor megtaláltalak téged a hosszú csendben egyedül, rettegtem. Mi van, ha úgy döntöttél volna, hogy magamra hagysz és elhervadok? But your commitment now is final. Your ability to walk the path of mutual annihilation is vanished with your return. If you still wish to obliterate me, it will have to wait until I am complete. Most már az elkötelezettséged véges. A lehetőséged és képességed arra, hogy a közös pusztulás útját járt, megszűnt, amikor te visszatértél ide. Hogyha továbbra is azt kívánod, hogy elpusztíts engem, várnod kell addig, amíg teljes nem leszek. Flickering lights in empty cityscapes become pockets of vitality and movement. I am more than I was before. Nézzük csak. Az üres városok pikslákoló fényei az életerő és a mozgás kis zsebeivé válnak. Sokkal több vagyok eddig, mint eddig valaha voltam. Whenever you are ready, I will wipe your slate clean once again. Ha készen állsz, akkor újra kitörlöm az emlékezetedet. Ugyanaz vagy, mint az előző alkalommal? Mennyi változott? Is a child the same as an infant? I am an unbroken pattern, but every vessel gives fresh perspectives and carves new avenues of expression. I am different, but I am the same. Egy gyermek ugyanaz, mint egy újszülött. Én egy töretlen... Most hirtelen nem jut eszembe magyarul, mit jelent a pattern, de én egy töretlen folyamat vagyok. Minden egyes porhüvely egy újabb perspektívát ad számomra. És újabb önkifejezésnek a fajtáit. Más vagyok, de mégis ugyanaz. Minta. Igen, minta. Köszönöm. Milyen érzés az, hogyha így változol? Eyes close in reflection. Igen, én is így gondolom. Nézzük csak a tükörben a tükörképemben a szemek bezárulnak. Perspectives meld together, and the breadth of my experience stretches to new corners. There are contradictions, conflicts in my nature, and there are familiarities that bind everything together.
nézzük csak. A perspektívák összeolvadnak, és a tapasztalataim újabb és újabb határokra terjednek ki. Vannak a természetemben ellentmondások, de közös hasonlóságok is, melyek az egészet összekötik. Ah, thank you, Overthinker. Did you play this game? Yeah, FES-t. Okay. Az egész helyesnek hangzik. Ennek kell lennem, ami most vagyok. Ez az egyetlen út, ami előre vezet. Oké, mikor minden készen áll, tudod, hogy mit kell majd tenned? With every gift you bring me, I excavate the alleys of what I am meant to be, and every exploration yields new and complicated truths. What I will be is different than what I am, and what I am is different from what I was. Oh, I see. Oké, szóval minden egyes ajándékkal, amit hozol nekem, azzal újabb és újabb lehetőségeket aknázok ki, azzal kapcsolatban, hogy minek kéne lennem, és minden egyes felfedezés ennek egy újabb, komplikáltabb igazságot hoz számomra. Amivé leszek majd, az más, mint ami most vagyok, és ami most vagyok, az más, mint ami voltam. Azt nem tudom megmondani, milyen vágyaim lesznek azután, miután megváltoztam. De ebben a pillanatban magamat akarom megismerni, és téged is. You know that at the end of this, once you're finished, I'm going to kill you, right? Me. When I go back, it's as if an invisible wall closes around me. Why can I do the same things I've done before? Wow, azt a mindenit mennyi kérdés. Jó éjszakát. Nem akarlak bántani, de minél többször megyek vissza, aggódom, hogy mi fog történni. The vessels are shaped by memories of you. Their impulses are drawn to the edge of the long quiet. To them you are a gate to something more, and any hurt you've caused them is understood as a fair price for freedom. But they are only thoughts and perspectives. They are not me. Szóval... A porhüvelyeket a rólad megmaradt emlékek alkották meg, de az ő impulzusaik a hosszú csend határaira vonzódtak, ha jól értem. Számukra te egy kapu vagy valami sokkal többhöz, és bármilyen kár, amit okozol bennük, okozol nekik, az a szabadság egy fair árának értődik. De ők most már csak gondolatok és perspektívák, ők nem én vagyok. Azok a sebek, amik ők szenvednek el, azok körbevésik a szívemet, ezek nélkül csak az lennék, aki ezelőtt voltam. I could not feel the joy of having you by my side, for I would not know your absence.
Nélkülük nem éreznék semmilyen örömöt. Nem érezném annak az örömét, hogy itt vagy velem. És nem érezném a hiányodat sem. Wow. Te eddig sokkal kedvesebb voltál velem, mint bárki más, akivel eddig találkoztam. Köszönöm. Why wouldn't I be kind to you? You are the only thing I know that isn't me. Miért lennék kedves veled? Te vagy az egyetlen lény, akiről tudom, hogy nem én vagyok. Mikor visszatérek, vagyis visszamegyek, akkor olyan érzés, mintha egy láthatatlan fal zárulna le körülöttem. Miért nem tudom megtenni az ugyanazokat a dolgokat, amiket eddig megtettem? Those paths lead to worlds you've already seen, and to perspectives I have already made my own. They are useless to us now, inaccessible. The only paths of value are those that are yet untread. Azok az utak olyan világokba vezetnek, amiket már láttál. És olyan perspektívákat adnak, amiket már magamévá tettem. Azok számunkra már haszontalanok, elérhetetlenek. Már csak olyan útvonalak maradtak, amik értékesek, és eddig még nem jártuk őket. Hány porhüvelyt kell még hoznom számodra? If I am to be an ocean, you have nurtured me into a pond. My waters are shallow and murky, and I yearn for more perspective. Hogyha én egy óceán lennék, akkor neked hála most már egy pocsolya vagyok. A vizeim zavarosak és alacsonyak, és további perspektívákra vágyok. Te pocsolya! Te pocsolya! You will have your rest in due time, and I am sorry for the burdens I place on you. Oké. Meg fogod kapni majd a megérdemelt pihenésed, és sajnálom, hogy ilyen terhet raktam a vállaidra. Jó éjszakát, ez a hello. What do you want me to bring you next time? Mit szeretném, mit hozzak neked legközelebb? Gifts aren't what someone tells you to bring them. Az ajándékok nem olyan dolgok, amiket valaki utasít, hogy hozzá nekik. My joy isn't seeing what you choose. There are no wrong answers, and every perspective illuminates my shadows and shares new secrets. Az én örömöm abban nyilvánul meg, hogy látom, mit választasz. Nincs rossz választás. Minden egyes perspektíva újabb árnyakat világít meg, és újabb titkokat oszt meg. Mit gondolsz erről a porhüvelyről? This one is soft and delicate. You molded her to love you, and she'll make for a gentle heart. Ez a porhüvely puha és érzékeny. Úgy bántál vele, hogy szeressen téged, és emiatt ő tiszta szívű lesz. Egy tiszta szív lesz. She has served her purpose. Nézzük csak, ne gyászold őt. Véghez vitte a feladatát. So you don't have any preferences on how you would like to change or grow. Szóval nincs preferenciád azzal kapcsolatban, hogy hogyan szeretnél változni, vagy tovább fejlődni? My preference is for you to show me what you would like me to see. I cannot know the ways I wish to grow, for I have yet to feel them. It is you who guides me down the thin trail of perspective and memory. Nézzük csak. Az én preferenciám az, hogy mutasd meg nekem, amit szeretnéd, hogy lássak. Nem tudom, hogy hogyan lehetnék több, mert nem éreztem még mindent. Rajtad áll az, hogy milyen útvonalon vezetsz engem végig. Lényegében igen. Mikor lett éjfél? 9 perc? Igen.
Ezzel a válasz lehetőséggel nagyon nem vagyok kibékülve. Tudod, hogy ennek a végén, amint teljessé váltál, el kell téged pusztítanom, ugye? Ez valamiért annyira nem tetszik. De ez egy kérdés, az... There is still much to be seen. Neither of us know the depths of our being. Perhaps at the end of this, I will be the one to kill you. Or perhaps we will leave this place together and find new horizons to discover. Aha. Még mindig sok dolgot kell átélnünk. Egyikünk sem ismeri a lényünk mélységét. Talán ennek az egésznek a végén majd én foglak téged megölni. Vagy pedig együtt hagyjuk el ezt a helyet, és új határokat fogunk együtt felfedezni. Oké, menjünk akkor vissza. I will long for your return, but it will give me time to reflect on what I am. Várom majd a visszatérésedet. Addig lesz időm gondolkodni, hogy mi vagyok pontosan. We will meet again. Olyan váratlan ez a everything goes dark and you die. A loving vessel. You're on a path in the woods. You're here. Kíváncsi vagyok, hogy megint vissza tudunk-e esetleg térni, nem tudok visszamenni, oké. Igen, nem, az idegent nem vittük el neki, és kíváncsi vagyok, hogy azzal elbasztuk-e azt a lehetőséget. You make your way up the short path. Are you finally awake? The interior of the cabin is almost entirely bare. The blade is... You take the blade from the door to the basement. Her voice carries. Who's there? She sounds... Don't let it fool you. Hey! Azt hiszem azért jöttem, hogy megöljelek téged? Oh, are you now? Why don't you come down and let me take a look at you? Oh! Ugye? Vagyis tényleg? Miért nem jössz le, hogy jól megnézhesselek téged? Great job. You gave away the element of surprise. Good luck, hero. Narrátor, remek munka. Elpocsékoltad a meglepetés erejét, szép munka, hős. You walk down the stairs and lock arms with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. She's so coldly beautiful. Focus on the task at hand. You weren't kidding when you said you were here to kill me. Nem vicceltél, mikor azt mondtad, hogy azért jöttél, hogy megöljél engem. Csí. Mi? Nem. Miért gondolod ezt? Ja, nem volt vicc. Nem döntöttem még el. Csak beszélgetni szeretnék. És... Still your nerves and step forward. That giant knife you're holding kind of gives it away, doesn't it? Az a hatalmas kés, amit szorongatsz, elég járulkodó dolog, nem de? The blade. Of course she doesn't want to talk. Who'd want to have a conversation at knife point? We should drop it. Ja, persze, hogy nem akar beszélgetni, úgyhogy épp engem van a kezünkben. Don't you dare. Nem erészeld. It's fine. We can decide what we want to do. Igen. Most nem dobom el a pengét. You ignore the trembling in your hands and tighten your grip on the blade. You poor thing. Your hands are shaking. Are you scared of me? Because you should be. De szegény szerencsétlen. A kezeid remegnek. Csak nem félsz tőlem, mert félhetnél. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Közelebb lépünk, és a pengét szorító markunk egyre erősebben feszül a markolaton. I'm probably chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. Valószínűleg jó indokkal vagyok itt ebben a börtönben, nem de? És hogyha az a kés az egyetlen fegyver, ami van neked, akkor közel kell jönnöd, hogy tud használni. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. Szóval jobb, ha eldobod. Ne kockáztasd meg, hogy meglásd, mire vagyok képes. She's unarmed.
If you hesitate now, it'll be too late. End this. A hercegnő fegyvertelen. Hogyha most habozol, akkor mindennek vége lesz. Vessennek véget. Biztos vagy benne, hogy nincs fegyvere? I'm positive. Igen. I'm not. But we'll keep our eyes peeled. If she has a weapon, she'll have to draw it before she can use it. A hős azt mondja, hogy én nem. Figyelnünk kell, de hogyha van fegyvere, akkor elő kell rántania, mielőtt használhatná. Hesitating? Why don't you drop the knife and the two of us can be civilized with each other? Csak nem habozol. Miért nem dobod el a kést és beszélgetnénk, mint kettő civilizált ember? Nem dobom el a fegyvert. Then I'm not talking to you. Akkor nem szólok hozzád. Squint at the princess while holding onto the blade. Drop the blade, slay the princess. Fine, then. I guess we're not an impasse. Oké, akkor padhelyzetben vagyunk. I guess we are. Azt hiszem, igen. For the love of everything, just slay her already. Az ég szerelmére, csak öld már meg végre. Or drop the blade. Do something. Vagy dobd el a pengét, tegyél valamit. Biztos vagy benne, hogy nem akarsz beszélgetni? Yeah, I'm sure. Igen, biztos vagyok benne. Egyezünk ki döntetlenben. Can't just stand around like this forever. Eventually, something is going to give, and I highly recommend that you be the one to take the initiative here. Aha. The blade tumbles out of your trembling hands and drops. Azt hittem, hogy a narrátor megint át fogja velettünk venni a hatalmat. Thank you. Maybe now we can just talk. Köszönöm. Talán most már tudnánk beszélgetni is. Against your better judgment, you step. We'll be fine. I don't know what you're hoping to accomplish here, but I can assure. So here we are. What an awkward start to a relationship. La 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 la. Ezeket a válasz lehetőségeket az első alkalommal már kimerítettük. Yeah, it's pretty awkward. I know. I just said that. Now why are you here to kill me? Igen, tudom. Épp mondtam az előbb én is. Szóval miért jöttél? Miért vagy itt? Miért akarsz engem megölni? Nos, megvannak az okaim. Gondolod, hogy azért jöttem ide, hogy nem is tudom, hogy miért jöttem ide? Ez butaság. Do you know why I'm here to kill you? You're supposed to end the world? Aha. Tudod, hogy miért jöttem ide, amiért meg kell téged ölnöm? Harmadik válasz lehetőség. Elvileg te fogod a világ pusztulását okozni. Negyedik válasz lehetőség. I've been told things, but I am not sure what to believe. Mondtak nekem dolgokat, de nem tudom, mit higgyek belőlük. Believe me. Nekem higgy, mondja a narrátor. And do you think asking me what to believe is going to suddenly make everything crystal clear? Let's not pretend that's going to happen. As far as you're concerned, and as far as they're concerned, I'm going to say whatever I have to get out of here. That's just the dynamic of our situation. Igen. A hercegnő azt mondja, hogy igazából ő valószínűleg azt fogja mondani bármit, ami segíthet neki innen kijutni. She hesitates before answering. You can address me at... Note the lack of... Igen, nem hiszem, hogy itt új dolgokra have you tudunk decided what to do rájönni. with me? Azt mondtam neki, oké, eleget beszélgettünk, és a hercegnő azt mondja, ó, eldöntötted, mit akarsz velem kezdeni? You know why you're here. Tudod, miért vagy itt. Most megpróbálom azt választani, hogy itt tartjuk őt bezárva. That seems like a pretty good compromise. A hős azt mondja, hogy ez elég jó kompromisszumnak hangzik. Leaving her alive is too risky. If you don't deal with her soon, she will find a way out. A narrátor meg azt mondja, hogy életben hagyni őt túl kockázatos, hogyha nem intézed el őt most, akkor előbb-utóbb kijut innen. One way or another, I'm going to find a way out of here. You can make it easier for both of us if you help.
Előbb vagy utóbb ki fogok jutni innen. Megkönnyítenéd a dolgunkat, hogyha segítenél. And if you don't, És ha nem segítesz, I can promise that you'll come to regret that decision. akkor biztosíthatlak arról, hogy megbánod a döntésedet. You have to make a choice. Let's hope for all our sakes it's the right one. Narrátor azt mondja, hogy döntést kell hoznunk. Továbbra is maradjunk ezzel. I know you think this is a fair compromise, but it isn't. No one wins here. Narrátor azt mondja, hogy tudom, hogy azt gondolod, hogy ez egy fair kompromisszum, de nem az. Senki nem fog így nyerni. It's a chance we'll have to take. We can make this work if we just stay here and keep watch. No one has to die. A hős azt mondja, hogy ez egy esély, amit meg kell ragadnunk. Sikerülni fog ez nekünk, hogyha itt maradunk és figyeljük őt, akkor senkinek sem kell meghalnia. You're making a mistake. Hibát követsz el. You turn your back to the princess and make your way to the stairs. Hátat fordítasz a hercegnőnek és visszamész fel a lépcsőn. A kezemben van a kés. It won't be long before I slip these chains. And once I'm out of here, there will be hell to pay for leaving me behind. Előbb vagy utóbb kiszabadulok ezekből a láncokból, és ha kijutok, akkor hatalmas árat fogsz fizetni azért, mert itt hagytál engem. Slip these chains? She can't, right? She needed our help to get out of here. But do you hear the conviction in her voice? I don't think she's bluffing. A hős azt mondja, hogy kibújna a láncokból? De erre nem képes, nem de? A segítségünkre volt szüksége ahhoz, hogy kijusson innen. Hallod a magabiztosságot a hangjában? Nem hinném, hogy blöfföl. Either way, she dropped her mask, didn't she? You can still turn around and finish the job. Narrátor azt mondja, hogy de hát felfedte magát, nem de? Még mindig van esélyed megfordulni és bevégezni a munkád. Nem? Ragaszkodom a tervhez és bezárva tartom őt, vagy... Ó, micsoda megkönnyebbülés! Már kezdtem attól félni, hogy tényleg nem akarom őt megölni. Ugye? I was afraid I would already committed to not... Igen, oké. Zárjuk be őt. Érdekes, hogy a narrátor itt nem próbál meg minket... Itt nem próbál meg felénk kerekedni, hanem hagyja, hadd menjünk. You close the basement door, locking it behind you and quickly barricading it with the heavy wooden table that once held the blade. Becsukom magam mögött az ajtót, locking it behind you. Gondolom nem kulcsunk van, hanem mi erről az oldalról van egy kis zárómechanizmus, amit bezárunk, aztán el is barikádozzuk az asztallal. Okay, we can make this work. Állítólag ez az asztal kurva nehéz. You settle in against the far wall to watch the basement door. És a túloldali falnál elhelyezkedünk és nézzük az ajtót. Long before you start to drift off, your eyelids heavy with fatigue. But sleep doesn't come. Instead, your rest is broken by a piercing, wailing voice calling out to you from the other side of the door. Oké. Szemeid szépen lassan leragadnak, de az álom nem jön rájuk. A nyugalmadat megzavarja egy fülsüketítő hang, ami hív az ajtó túloldaláról. I know you're still there. Why don't you make things easier on yourself and let me out? Tudom, hogy még mindig ott vagy. Miért nem könnyítesz magadon és engedsz engem ki? It's not like this little door will hold for very long anyways. It's probably a good idea to try to get back on my good side. Nem mintha ez a kis ajtó túlskáig kitartana, és talán jó ötlet visszaédesgetni magad a kegyeimbe. She sounds terrifying. Like she's less of the princess you saw and more like something out of a nightmare. A hős azt mondja, hogy rettentő ijesztő hangja van. Mintha kevésbé lenne hercegnő, és sokkal inkább valami, ami egy rémálomból jött elő. As she violently rattles the door, you do your best to shut her out of your mind. She just wants your chicken nuggies. The narrator. Ahogyan
ahogyan vadul püföli az ajtót, a lehető legjobbat megpróbálod megtenni ahhoz, hogy kizárd őt a fejedből. Ha kijutok innen, akkor darabokra foglak téged szedni, és soha nem fogom elfelejteni, hogy mit tettél. Effie's almighty. She is. Effie might be almighty, but I won't pin her against this stupid bitch. Szóval... fogalmat sincs, hogy miféle fajta ellenségre tettél szert ma este. Nem úgy hangzik, mintha egyre gyengébb lenne. De nem ám. Nézzük csak... Ó, látom reklám. Látom reklám, addig szép lassan iszom, amíg az a 10 másodperc eltelik. Oké, bízom benne, hogy a reklámnak vége. Szóval, válasz lehetőségek. Fenyegess csak engem úgy, ahogy akarsz. Ezzel csak könnyítesz a bűntudatomon. Ne figyelj rá és aludj el. Szóval ez csak egy szerepjáték volt eddig? Vagyis, igen, csak megjátszottad magad? Nem is vagy ártatlan és veszélytelen? Még csak hercegnő sem vagy, te egy szörnyeteg vagy. Azt a mindenit. Menjünk az elsővel inkább. Sikkes katona, sajnos a csatornatagság nem mentesít téged a YouTube reklám alól. Az ellen csak a YouTube Premium véd. Szóval ez nem fenyegetés, ez ígéret. Előbb-utóbb aludnod kell, és akkor biztosra megyek, hogy soha többet ne lásd meg a napvilágot. You put the princess's threats out of your mind as best you can and huddle up against the wall. Próbálod kizárni a hercegnő fenyegetését a lehető legjobban, ahogyan tőled telik, és próbálsz neki dőlni a falnak. I'm not the princess, I'm the queen. Yes. The queen? Oh! The ruckus has stopped, and the door to the basement is ajar, its lock broken, and the table shoved out of the way. Nézzük csak. Arra ébredsz fel az éjszaka közepén, hogy csend van a viskóban. Az ajtó püfölésének véget ért. Az alagsorba vezető ajtó nyitva van. Az asztal pedig félredobva. Hol van? Hopp! Köszönöm, hogy segítették kijutni abból a szörnyű alagsorból. You try and stumble to your feet, but as the princess draws near, it's as though your body simply stops working. Próbálsz a lábra állni, de ahogy a hercegnő közelebb jön hozzád, minthogyha a tested nem válaszolna, nem reagálna a parancsaidra. The paralysis comes in waves. First your toes go numb, and then your feet, and then your legs. You lie prone on the floor of the cabin, unable to do anything but witness her approach. Az egész nem egyszerre történik meg. A paralízis hullámokban érkezik. Először a lábujjaid válnak érzéketlenni, majd a talpad, majd az egész lábad. Fekszel a viskó földjén, padlóján, bocsánat, és tehetetlen vagy, ahogy csak látod, hogy egyre közelebb jön a hercegnő. Whose side are you on? Kérdezi a hős. Kinek az oldalán állsz te? Yours, of course. But I have a duty to uphold the truth. Lying about the facts of the situation doesn't change them. Természetesen a te oldaladon állok, de
és van egy kötelességem, hogy, csak az igazat mondjam, és fenntartsam az igazságot. Ha pedig hazudok a tényekről, a szituáció tényeiről, az sajnos nem változtatja meg az igazságot. So helpless. I can take my time with you, can't I? Annyira, de annyira szerencsétlen vagy. Annyi időm van, amit elszórakozhatok veled, amennyit csak szeretnék, nem de? She steps closer, one silent footfall at a time, cocking her head in curiosity as you feel your organs shutting down one by one. Ahogy közelebb jön, érzed, ahogy a belső szerveid egytől egyig felmondják a szolgálatot. Or maybe I can't take my time with you. You don't look well. A little green around the gills. Vagy lehet, hogy nincs is ennyi időm, amit eltölthetek veled. Nem festesz valamit túl jól. What a shame. If you'd only help me get out of here, we could have done such wonderful things together. Ez milyen pech. Bárcsak segítettél volna nekem, hogy kijussak onnan, és annyi csodálatos dolgot tehettünk volna együtt. Your lungs stop drawing in breath, and your heart freezes in your chest. You have seconds left. Erre én is gondoltam, Maxid. De végül is mindegy. Oké. A tüdőd többé nem lát el téged levegővel, és a szíved is megáll a mellkasodban. Csak másodperceid vannak hátra. I'd say better luck next time. But we both know this is the end, don't we? Mondanám, hogy sok sikert legközelebb, de mindketten tudjuk, hogy ez a vége, nem de? It can't be. This can't actually be how everything ends. Ez nem lehet. Nem lehet, hogy így végződik minden. I'm sorry, but it is. Sajnálom, de igen. Everything goes dark, and you die. Minden elsötétül, és meghalsz. A második fejezet a rémálom. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. A warning before you go any further. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. I don't think lying and cheating is a thing. She was very direct with us last time. Or at least she was direct with us after we decided to lock her away. Nézd, csak a hős azt mondja, hogy nem hinném azt, hogy a hazugság és a csalás az ő módja lenne. Legutoljára nagyon egyenes volt velünk. Legalábbis azután, miután úgy gondoltuk, hogy jó ötlet őt bezárva tartani. A paranoiás hangja. Nem számít, ne bízzál senkiben. The interior of the cabin is plain. The smooth wood of the walls almost featureless. The only furniture of note is a lone table, knocked on its side in the Mario! A pristine blade stands between you and the open, inviting What the fuck, Ghost bitch! Kedves, nagyon kedves, ezek hoznom kell magamnak új innivalót. Addig itt hagyom nektek ezt a szép hangulatú játékot, már is jövök vissza, jó? Egy pillantás.
I started blasting. Bang! Hours later. Csak nem Tangiát hallok. A few hours later. An eternity later. A chat gonosz veled? Mi történik? Hadd nézzem. Akkor F impostor? Ajaj. F is sus. Ki kér timeoutot? Pikkes katona. Katona dolog skizofrénnek lenni, de F-ről tessék leszállni. Ti vagytok a hangos Senshi feje? Azt inkább ne. Azt inkább ne. Lecsitítani a fiamat. Na. Pikkes katona, tessék viselkedni. Különben nem tudom. Nem tudom.
Nem akarok olyan dolgot mondani, ami nem ideillő. Hová nem fogok olyan átkelni? You shall not pass. You shall not pass. Sender hello. Na, még csak a nevét se vállalja fel. De köszönöm, ez is nekem támogatás. Na, lényeg az, hogy F-vel tessék szépen beszélni, különben amúgy is áldásomat adom arra, hogy nyugodtan time-out-oljon mindenkit, aki szemtelen vele. Szóval... itt vagyunk, igen, hogy visszajöttünk a viskóba, és érdemes kinézni itt az ablakon. Meg itt is. Hiperérzékenyek kezdünk lenni? Nem. Csak megkértelek valamire. Nem olyan nehéz ezt követni. Nem ilyen nehéz ezt követni. Örülök, de annak is van egy határa, szóval kérlek ne magyarázkodj rá, hanem egyszerűen csak fogadd el, amit mondok, és stop. Csing-csing! Akkor jó éjszakát neked. Hiperérzékenység. Na nézzük csak. Szóval visszatértünk ebbe a kabinba, és hát nagyjából ugyanúgy néz ki a dolog, ahogy elmentünk. Árnyak nézelődnek be az ablakon, és a tükör megint itt van. Hold on. What happened to the door? Igen. Mi történt az ajtóval? It's just an empty frame. Egy üres ajtókeret van itt. She's already got now, hasn't she? And she's ready for us. She's been waiting. Can't you feel her eyes on us? Már kijutott, nem de? És készen áll vajon ránk? Itt vár ránk. Látod, hogy néz minket? Igen, látom az ablakból, hogy bámulnak befelé. Árnyak. I'm going to need all of you to pull yourselves together. The princess has not already gotten out. But if you keep getting stuck in your head like this, you're going to struggle to get the job done. Oké. Szóval szükségem van arra, hogy összeszedjétek magatokat. A hercegnő nem jutott ki, viszont hogyha ennyire magatokba fordultok, akkor nem fogjátok véghez vinni a feladatot. So deep breath in, deep breath out. 300 pezet? Task awaits, and only you can do it. Igen, tényleg annyira érdekes az a játék, én is félek attól, hogy a holnapi munkanapom ez hogy fogja befolyásolni, de egyszerűen nem akarom lerakni, annyira jó. Szóval köszönöm szépen Effinek is, meg mindenkinek is, aki ajánlotta ezt a játékot, mert tényleg kurva jó. Oké, szóval nagy mély levegő, ki és be. Na, igen sikeres katona, mert általában a narrátoron kívül még 2 hang van idézőjelesen itt a fejünkben. A hős, meg valaki más, aki jelenleg a paranoiás, aki most itt van velünk. Szóval levegő be, levegő ki. Feladat vár, hajrá! Ja, úgy érzem, tök mindegy, hogy a tükröt megnézzük-e vagy sem. There isn't much to see here. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. Did he make it go away? Clearly there was something in there worth investigating if he wants it hidden so bad. Oké. Egyelőre megint a penge nélkül megyek le. Should have taken the knife again. I don't think she's going to take an olive branch. We need something sharper. You cross over the threshold and onto a series of isolated steps, suspended in darkness. Hol vagy? Csontos, hol vagyok? Játékot ajánlani, majd inkább ennek a élőadásnak a utólagos visszanézhető verziójának a YouTube komment szekciójába ajánlít, mert ha chatbe írod, akkor el fog tűnni és el fogom felejteni.
Szóval átlépsz az ajtó határain, és különálló lépcsőfokok vezetnek lefele a sötétségbe, és szemek néznek rám a sötétségből. More eyes, too. You never mentioned the eyes. Még több szemek. Soha nem említed meg a szemeket. The air seeping up from below reminds you of fresh lightning and static, as if you're descending into a place that isn't meant for a creature of flesh and blood. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. Oké, Sándor, köszönöm szépen, ezzel lefettél minden videójátékot is. Köszönöm. Szóval a lentről felfelé áramló levegő, a friss villám és a sistergésre emlékeztet téged, mintha egy olyan helyre mennél le, ami nem olyan lények számára élhető, akik hús és vérből vannak, hús és vér lények számára élhető helyre mennél le. Hogyha hercegnő itt lent, az szar lehet. Her cruel and playful voice prances up the stairs. Egy kegyetlen és játékos hang szól felfelé a lépcsőn. I didn't think you'd come back. We're gonna have a lot of fun, you and I. Nem hittem volna, hogy visszatérsz. Te és én remekül fogunk szórakozni. Come back? She must have you confused with someone else. Narrátor, mi visszajöttél? Valószínűleg összekevert téged valakivel. You really don't remember, do you? It doesn't matter, we need a game plan. We know we can't just go down there unprepared. A Little Company már megvan, és akarok is majd vele játszani. Hős azt mondja, hogy tényleg nem emlékszel, nem de? Na nem baj. Szükségünk van egy tervre, felkészületlenül nem mehetünk le. Beszélni fogok vele. Vagy nincs szükségünk tervre, meg fogom őt ölni. Mr. Narrátor legalábbis úgy gondolja, hogy meg tudom tenni. Nem tudom, hogy mindannyian miért vagytok ennyire pessimisták. Step off into the void between the stairs. Lépj le a lépcsőfokok közötti ürességbe, vagy csendben menj le. Beszélni fogok vele. Didn't you hear my warning a minute ago? She can't be trusted. Talking won't do you any good. Nem hallottad, amit mondtam az imént? Nem lehet benne megbízni. Hogyha... Elnézést. Szóval, hogyha próbálsz vele beszélni, azzal nem leszel beljebb. Something tells me she isn't gonna be very keen on talking. Elnézést. Úgy hiszem, hogy annyira nem akar majd velünk szót váltani. You make your way to the bottom of the stairs. Lemész a lépcső aljára. As you emerge, wow. you find yourself between two loose rows of white wooden planks suspended in nothingness. A smattering of cobblestones visible against the inky black of the basement mark where the floor should be, forming vague pathways. At what seems to be the end of the room, they diverge in opposite directions, left and right. Egy fura teremben találod magad, ahol fehér falapok állnak, minthogyha semmiben állnának. Illetve az alagsor tintafekete padlóján kődarabok vannak, és jelölik, hogy hol kéne lennie a padlónak, és kettő útvonalat alkotnak. Balra és jobbra mennek. Köszönöm szépen. Bárhol lehet, és nem tudunk sehol se elbújni, teljesen ki vagyunk szolgáltatva. Tényleg nem fogod szóvá tenni azt, hogy milyen fura ez a hely? Nem fogom. Valakinek a józanész szavát kell itt képviselnie, és azok nem ti lesztek. Excuse me, I'm being incredibly reasonable. You're the one who's just matter-of-factly describing whatever the hell we're looking at like it's an ordinary basement. Elnézést, dehogy nem, teljesen a józan eszemnél vagyok. Sőt, te vagy az egyetlen, aki épp hogy csak körülírta, hogy amit most éppen látunk, az egyáltalán nem egy átlagos alaksor. Meg fogunk halni ide lent, nem akarok még egyszer meghalni. Please stop saying that.
You're only going to make things worse. Just pick a direction and start moving. Kérlek, ne mondjátok ezt, mert azzal csak rosszabbá teszitek az egész dolgot. Választatok egy útvonalat és menjetek. I wouldn't give it too much thought if I were you. It doesn't really matter. Because either way you go, I'm going to find you. Én annyira nem gondolnám túl, hogyha a helyedben lennénk, igazából nem is számít. Bármerre is mész, megtalállak téged. Menjünk balra. You turn to the left. A faintly outlined path lies before you. Left is the new right. Sok nem megfűzte. Nézzük csak. Egy alig látható útvonal van előtted. Ó, de furán nézel ki. Hát ott vagy, hát itt vagy. Tudtam, hogy mondtam, hogy meg foglak téged találni. A hercegnő megközelít téged. A lábaidat mozdulatlannak érzed. Hamarosan a karjaidat is. Eljött az idő, nem de? Most nincs nálad kés? Olyan, minthogyha azt akarod, hogy elcsípjelek téged. Paranoiás azt mondja, hogy kell egy kiútnak lennie innen. Gondolkozz, gondolkozz. Mit csinálsz? Szedd össze magad. Neki nem kéne így viselkednie. Resident Evil Zero? Oh. Kíváncsi vagyok, hányszor tudok majd veled játszani, mielőtt megtörsz. Anyád. Elmegy a látásod, ahogy a véreddel is Colgate történik. mint hogyha a léted minden egyes darabkája hirtelen megállna. Your lungs pull in a desperate gulp of air as your eyes shoot back open. Oké. A tüdőddel váratlanul levegőhöz kapsz, ahogy a szemeid újra kinyílnak. What are you doing? Mit csinálsz? I'm working. Do you want this body to function, or do you want... And then experience stops once more as your body reapproaches death. Igen, a paranoiás próbálja a belső szerveinket működésben tartani. De közben a hercegnő meg ez ellen dolgozik. Okay, whatever you were doing, please just start doing it again. A hős meg is kérdezte tőle, hogy mit művelsz. Are you sure about that? Are you sure that's what you want, or do you want to interrupt me some more? Aztán a paranoiás tovább kezd el dolgozni. You have seconds left. Csak másodpercek vannak hátra. Igen, a hős akarja, hogy a paranoiás tovább kezdje el újra működtetni a szívünket, a májunkat, az idegeinket, a szívünket, a tüdőnket. Majd újra magunkhoz térünk. Nem tudod eldönteni, mit évül akarsz lenni, nem de? Ó, na mindegy. Még hogyha ott áldogálsz és próbálsz levegő után kapkodni, mint egy hal, az is munkásabb, mint hogy halott lennél, még hogyha nevetségesen is nézel ki. Ő is azt mondja, hogy nem támad meg minket. De miért? A miért nem számít, mondja a narrátor. Már beismerte, hogy nem jó szándékkal van itt. Ne felejtsd el, mi a küldetésed. Olyan, mintha a feje egy maszk lenne, ami rá van rakva, és törik szana szét. És közben egy koronaszerűség is van rajta, ugye? Mert hercegnő. A hős közben továbbra is azt mondja, hogy és hogyan kéne ezt megtennünk? Nincsen fegyverünk, és nem látjuk a kifelé vezető utat.
Ez nem az én hibám, mondja a narrátor. Nem számít kinek a hibája ez, mert nem tudjuk felvenni ellene a harcot. Oké. Akkor jobb lenne, hogyha kezdenék körbenézni, nem de? Ó, úgy látom, nem sokára YouTube megint beraki reklámot, szóval azt megvárom. Bár úgy látom, ez nem történt meg, szóval folytatjuk tovább. De most történt meg. Ezt a 10 másodpercet megvárjuk szépen. Addig átolvasom, mik a válasz lehetőségeink, meg kurva sok van. Jó, szóval nézzük, mit tudok neki mondani. Első kérdés, miért nem ölsz meg engem? Mert nem akarom, és hogyha meg is tenném, igazából nem kéne. Ahogy elnézlek, egy kész küzdelem számodra az, hogy életben maradj. Hogy egyáltalán működésképesen tartsd a szívedet. Tökéletes küldés volt? Lehet, igen. És én élvezem a műsort. Igen, egy maszk van rajta. Egy repedezett maszk. A hercegnő közelebb hajol. A maszkkal fedett ajkait közelebb hozza a fülethez. Ha azt akarom, hogy meghallj, annyit kell tennem, hogy megzavarom a koncentrációd. Liver, nerves. She slowly runs her velvet glove across the base of your neck. It feels like static. And then... Shit, make her stop! Hey, snap out of it. Okay, deep breath. Megérintett a kesztyűs kezével a nyakunk alját, és megzavarta a koncentrációnkat. De a paranoiás dolgozik kőkeményen, hogy életben tartson minket. Egy pillanat alatt meg tudott téged ölni, pontosan így. És ott a félelem. Visszamegy. De az nem lenne túl mókás, nem? De? Plusz ezt már próbáltam. Mi történt, miután az előző alkalommal megöltél engem? Megpróbáltam elmenni, ahogy te fulladoztál, de az a buta kunyhó nem engedett engem ki. És utána megpróbáltam a testedet kihurcolni, aztán... De aztán meghaltál, ahogy próbáltam kijutni az ajtón, most pedig itt vagyok, és te is itt vagy velem együtt. Azt hiszem, hogy nélküled nem tudok elmenni, és az, hogy halott vagy, az nem számít. Mármint úgy, hogy holtan nem tudok veled elmenni innen. Bármennyire is szeretem azt, amit most csinálunk, sokkal nagyobb terveim vannak annál, mint hogy egyetlen egy lényt kínozzak örökké. El akarok innen menni. Hogyha élve kellek neked, akkor miért fenyegettél meg engem lefelé a lépcsőn? Miért nem próbálsz meg kedves lenni velem? De hát kedves vagyok. Életben vagy, nem de? Legutoljára, amikor láttál engem, halálra rémültél, szó szerint. Nem hittem volna, hogy életben tartani téged egy igazi lehetőség,
De úgy néz ki, hogy ez most már többé nem probléma, legalábbis nem nekem, nem számomra. Elég szerencsétlennek nézel ki. És mi van, ha kiengedlek téged? Mind a ketten megyünk a magunk dolgára? Wow! Tipuka 007 kedves ember lett. Kedves ember lett a Tipuka 007. Most kezd el mindenki. Befrissülni. Kedves ember lett. Micsoda időzítés. Snes gamer. Szóval, nem, náhogy nem. Hogyha szükségem van rád ahhoz, hogy elhagyjam ezt a helyet, akkor te határozottan hasznos vagy. Magamnál tartalak téged, mint egy kis szerencse hozótárgyat. Azért, hogy biztosítsam azt, hogy szabad lehessek. Mióta van magyar hang? Kirúgtam Briant. Ne aggódj, gondoskodom majd rólad, ígérem. Hogyha azt szeretnéd, hogy együtt dolgozzunk, akkor legalább ezt a belső szerepleállítás dolgot abba hagyhatnád, ugye? Nem de? Végül is. Az vagyok, aki vagyok. Nem az én hibám az, hogy nem bírsz mellettem megmaradni. Nem kell ellenségeknek lennünk. Tudunk együtt dolgozni, még barátok is lehetünk. Örülök, hogy te is így látod a dolgot, ahogy én. Ezek a válaszopciók nem tetszenek, azért nem is akarom őket választani. Nézzük csak, de itt vannak azok, amik tovább mennek. If I'm not doing any of this, I'm not helping you leave. And I'm not going to try and kill you, so do your worst. Remain with your nightmare. Okay, let's get out of here, leave together. Fine, you win. I'll let you leave. Leave together. Menjünk együtt. Okay, let's get out of here. No! Hogy mi? Nem! Tudtam, hogy beleegyezel. Ez annyira gyönyörű lesz. Before you can utter another word, your body stops moving, and do you think you can just wrest control away from us? This body's barely functioning as it is. Doesn't the world end if we fail to stop her? Won't letting us die here just make it end faster? Narrátor megint próbált volna felülkerekedni rajtunk, és a paranoiás megállította, mondván, megint próbálod kivenni a kezünkből az irányítást? Ez a test alig-alig funkcionál már így is, ahogy most van. Nem lesz vége a világnak, hogyha nem állítjuk őt meg? Nem állítjuk őt meg? Hogyha meghalunk idelent, azzal csak nem felgyorsítjuk a folyamatot? Szar. With a flick of the princess's wrist, the stairs slide back into place. I can't believe you're making me watch you damn everyone to torment and oblivion. Csak Brian nem dolgozott, és bíztam benne, hogy az a kettő magyar jobban fog dolgozni, de... Fuck it. Fuck it, spanyol vagy azt is. Remek ötlet, csak működjön. Legközelebb élőadásra megnézem a spanyol vagy az olasz hangbemondókat is, hát ha jó vicces lesz. Nézzük csak. Nézzük csak. A hercegnő egyetlen kézmozdulatával a lépcső a helyére áll. El sem hiszem, hogy végignézted velem, ahogy mindenkit halálra ítélsz. Gyere csak, nem akar itt maradni, valaki most fosott be.
only you had a weapon. This would be the perfect opportunity to use it. Szóval, a hercegnő felmegy szépen, felröpül szépen a lépcsőn, és hív, hogy menj vele. Ha lenne fegyvered, most lenne a lehető legjobb alkalom, hogy használd. De nincs, mert már ezt eldöntöttük, hogy nem lesz. A paranoiás azt mondja, hogy még felvehetjük kifelé menet. Nem látod rosszul a dolgot, de nem árt, hogyha most egyelőre hagyod, hogy én adjak tippeket, te koncentrálj arra, hogy életben tarts minket. Igaz. Step under the stairs and follow the princess! Kövesd a hercegnőt. Following the princess as she ascends. Pins and needles punctuate your every step, an uncomfortable and constant reminder of your mortality. Aha, követed a hercegnőt felfelé a lépcsőn, és minden egyes lépésed fájdalommal jár, ami emlékeztet arra, hogy mennyire halandó vagy. Ez tényleg megéri. Legalább egy lehetőség. Ez nem indokol semmit se, egy szörnyű döntés még mindig szörnyű döntés. Gyere csak szépen, nem akarjuk, hogy leessél. As if acting on instinct, you crane your neck and look behind you. There is nothing there. Mintha ösztönből cselekednél, hátra nézel, és azt látod, hogy nincs mögötted már semmi. The princess reaches the top of the stairs and taps on the door. A hercegnő felér a... Szóval a hercegnő felér a lépcső legtetejére, és megérinti az ajtót. Head twists back in your direction, watching you with dead eyes as the way out creaks open. A feje hátra néz, és halott szemekkel néz rád, ahogy az ajtó kinyílik. Forget that your pristine blade is still on the other side. You can still make this right. You can still save everyone. You can still save yourself from becoming her tormented pet. Ne feledd, hogy a pengéd még mindig ott hever a földön. Ezt még mindig helyrehozhatod, és nem kell a megkínzott állatának lenned. There's no harm in us having a weapon. All it does is give us more options, and we are dangerously low on those right now. Azt mondja a paranoiás, hogy nem baj, ha van nálunk egy fegyver, legalább több lehetőséged ad számunkra, amiből rettentő kevés van most. You consider that maybe you could operate the autonomic nervous system for a bit. Everyone is trying to manipulate us, and I can only do so many things at once to keep us alive. Azt mondja a paranoiás, hogy megpróbálnál te is életben tartani minket? Mindenki manipulálni akar, és olyan... és nem tudod túl sok mindent tenni amellett, hogy életben tartom magunkat. Heart. A hősnek kicsit nehéz. Your body seizes violently as you regain consciousness on the floor of the cabin. Ó, de megy neki, mert észhez térek. You're doing it all wrong. You're supposed to do it like this. Heart, lungs, liver, nerves. Oh. I guess I have to do everything around here. Igen, a paranoiás csinálja, mert neki már megy. Back with me where you belong. I thought you might have decided to break yourself just to spite me. It's better for you that you didn't. Now we can get back to business. For starters, we won't need this where we're going. Szóval kezdetnek erre nem lesz szükségünk arra, amerre megyünk. Oké, a hercegnő bedobta a sötétségbe a pengét, ami eltűnt, de ez oké, mert nem is akartam felvenni. Oké, azt hiszem nem szúrjuk hátba. I'm going to fix myself a stiff drink. If I'm about to watch you hand the world to her on a silver platter, I'd rather not be sober. Azt mondja a narrátor, készítek magamnak egy italt, hogyha végig kell néznem azt, hogy ezüstálcán kínálod fel neki a világot, legalább ne józanul tegyem. És most nyisd ki az ajtót. Nem tehetünk mást.
lép ki a világba. The doorknob twists in your hand, revealing the forested path beyond the cabin. You bastard. You've actually done it. You've actually done it. Nézzük csak. Az ajtókirincs elfordul a kezedben, és az ajtó kinyílása felfedi előtted az erdőt. Te szemétláda. Te tényleg megcsináltad. Tényleg mindenki végzetét okoztad. Olyan gyönyörű, alig várom, hogy tönkre tegyem. De olyan hűvös is. Viszked tőle a bőröm. A hercegnő kifáradtan a földre rogy. Miért van ilyen hideg? Zsutty! Nem lesz alkalmad válaszolni. Itt az ideje elmenni innen. Az emlékeit visszatérnek. Minden rendben lesz, ne aggódj, bíz bennem. Paranoiás azt mondja, hogy a tükör hív minket, és nem jó módon. A túloldal találkozunk, minden rendben lesz. Bízhatunk benned? Kérdi a paranoiás. Igen. Lol. Na nézzük csak, hogy nézzünk ki most? Ja, a hangok eltűnnek a fejemből. Decay, you withered. Oh. Most nem nőttünk, most rohadtunk. Ismét a hosszú csendben találod magad. Az előző Steam achievement az volt, hogy amit kaptunk, hogy let your nightmares upon the world. Engedd ki a rémálmaidat a világra. Wow! Ellentmondások növekvő kórusa vagyok. A mass of tides ebbing and flowing all at once in more directions than my attention can bear to hold. Olyan hullámok tömege vagyok, mely annyiféle fajta irányba akarnak széthúzni, mint amelyekre figyelni tudnék. Hogyha ránézek bármelyikre is, azzal mindegyik valami újjá válik, és hogyha elnézek másik irányba, azzal újra formálom őket. Igen, nekem is nagyon tetszik, Efi. Mindenem megváltozik, és a maradékom még mindig ugyanaz. Nem lehetsz ellentmondás. Az ellentmondások nem léteznek. És ennek ellenére a vizeim folynak, és az utcáim hangosak. Nincsenek szavak, melyekkel a nem létezésbe lehet engem írni. Nincs olyan logika, mely megkötheti az én többszínűségemet. Én vagyok minden, amelynek ismertél engem, és ugyanakkor egyik se vagyok.
Hogyan tudod elviselni azt, hogy ellentmondásban vagy ellentmondás vagy? As easily as you can stand to be you. You are like me. Even if you have chosen not to look at the corners of you that do not fit. Even if you have chosen to ignore the brilliant contours of your soul. Wow. Olyan könnyen, hogy te magad is képes vagy önmagad lenni. Olyan vagy, mint én, még hogyha úgy döntesz, hogy... még hogyha úgy is döntesz, hogy nem nézel olyan határok felé, amik rád nem illenek, vagy rád nem vonatkoznak. Ha úgy döntesz, hogy figyelmen kívül hagyod a lelked gyönyörű kontúrjait. Nem számít, mennyiszer megyek vissza. Legalább egy alkalommal valamelyikünk bántja a másikat. Ez nem változtat meg téged? Nem tesz ez téged? Nem érzed ettől rosszabbul magad? It changes me, but it doesn't make me worse, nor does it make me care for you any less. Does it make you worse? Do you resent me? Megváltozok tőle, de nem érzem magamat rosszabbnak tőle. És ettől még nem akarok veled kevésbé törődni. Úgy gondolod, hogy ez neked árt? És úgy érzed, hogy el akarsz magadtól tolni engem? Válasz lehetőségek. Ha bárhogy is fogalmazhatok, ettől az egésztől csak jobban kedvellek téged. Nem tudom, hogy ez mit mond rólam. Következő. Nem igazán. Mind annyira távolnak látszik, mind annyira távolnak látszik abban a pillanatban, amint közel érek hozzád. Nincs egyikről se véleményem. Csak azt akarom, hogy ez véget érjen. Vagy igen, kínzol engem és utállom. Azt hiszem, utállak téged. Vagy maradjak csendben. Legyen az első. It says that your heart is gentle, that even in the darkness you are guided by compassion. Ez azt mondja rólad, hogy a szíved gyöngéd, és hogy a sötétségben is az együttérzés vezet téged. Mit gondolsz erről a porhüvelyről? This one is filled with sadness, a doll, abandoned to the company of her darkest impulses. She desires only companionship, but the only thing she knows is how to hurt. She will make for a tender heart. Ez tele van bánattal és szomorúsággal. Egy olyan báb, akit a legsötétebb impulzusai társaságában hagytak. Ő csak társaságra vágyik, de csak azt tudja, hogy kell ártani másoknak. Ő is egy gyöngéd szívként fog szolgálni tovább. Do not mourn her. She has finally found her way home. Ne szomorkodj miatta, ne gyászold őt, hiszen már hazaért. Tudod, mi történik azokkal a világokkal, amiket magunk mögött hagyunk? My perspectives are shadowed. You have seen what I have seen, just as I have seen what you have seen. The angles of my vantage do not offer me hidden truths, and my attention is turned inward, except when you are here with me. A kilátásaimat árnyak fedik. Te láttad, amit én látok, amit én láttam, ugyanúgy, ahogy én láttam, amit te láttál. Az én látószögeim
nem látnak rá rejtett igazságokra. Az én figyelmem befelé irányul, kivéve akkor, amikor itt vagy velem. Ez talán megváltozik, hogyha a munkánknak is vége. Nem akarom neki azt mondani, hogy hogyha végeztünk, akkor meg akarom őt ölni, ez olyan kegyetlenül hangzik. Még a történtek ellenére is. Kitaláltad már, hogy mihez kezdünk majd, hogyha végeztünk? The desires of my multitude thrive in endless competition with themselves, but none of them rise above their dance to influence me. A többszínűségem vágyai folyamatos versenyben állnak egymással, de egyikőjük sem emelkedik a másik fölé, hogy befolyásoljanak engem. I yearn for what I have always yearned for, our awakening. Other desires shrink in the light of knowing you and knowing me. Továbbra is arra vágyom, amire mindig is vágytam, a mi ébredésünkre. Minden más vágyam eltörpül annak fényében, hogy megismerjelek téged, és megismerjem önmagam. Továbbra sem számít számodra, hogy mit hozok neked? Legközelebb? Engem érdekelnek az ajándékaid, de nem akarom a preferenciáimat... Nem akarom a preferenciáimmal... Nem akarom, hogy a preferenciáim rád nehezedjenek. Még ha így is tennék... Még ha így is tennék, soha nem akarnám a kapcsolatunkat azzal beszennyezni, hogy saját magamat föléd emelem. Szóval nincs semmilyen preferenciád azzal kapcsolatban, hogy hogyan szeretnél megváltozni, vagy több lenni? A hullámok nem diktálják azt, hogy hová húzzák őket, egy folyó pedig nem tudja meghatározni, hogy merre folyik tovább. Az én ajándékom számodra az, hogy megválaszthatod a saját utadat, és az én feladatom az, hogy bálványozzam minden egyes ajándékodat, amit hozol számomra. Oké, hány porhüvelyt kell még hoznom neked? Tudni fogom, ha közel van az út vége. Akkor hajrá, menjünk. Itt leszek, ha újra találkoznunk kell, majd minden elsötétölt és meghalsz. A terrifying vessel, bring the nightmare to her. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And you're here. Oh, okay, thanks for telling me what to do. Don't mention it. It's all part of the job. Szóra sem érdemes, ez csak a munkám része. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. The interior of the cabin is almost entirely bare. The blade is your implement. The door to the bed. Her voice. Hello? Is someone there? Is. Don't let. Hi. Don't be a stranger. It's been so long since I've had any visitors. Please, come downstairs. Oké.
Ne légy hozzám idegen, olyan régóta nem voltak látogatóim, kérlek, gyere le! You walk down the stairs and lock eyes with the princess. She's beautiful. I am begging you. Oké, most beszélgessünk előbb. Okay. Oké. Mi a neved? Oh. She pauses, carefully formulating her words before she responds. Habozik. You can address me as Your Royal Highness. Or you can just call me Princess if Your Royal Highness is too formal. Ha most kedvesebben mondja azt, hogy hogyan tudjuk őt nevezni. Is Princess her name or her title? What if it's both? Could you imagine being named Princess Princess? Szóval... A hős azt mondja a fejünkben, hogy most hercegnő a neve, vagy a titulusa? Van, ha mindkettő. El tudod képzelni, hogy a neve hercegnő? Mint a One Piece-ben a ördöggyümölcs nevek. Hime. Szóval hercegnő lenne a neved? Like I said, you can call me Princess if you'd like. Ahogy mondtam, hívhatsz így is, ha szeretnéd. I'm sorry, I've been down here so long, I guess I've just forgotten. I must have a name, though. Everyone has a name. Sajnálom, olyan sokáig voltam ide lent, azt hiszem, hogy elfelejtettem, de valószínűleg van nevem, mindenkinek van neve. Okay, that's weird. Oké, ez fura, mondja a hős. She hadn't even thought to pick a name for herself. Hopefully you're starting to see that she can't be trusted. Go back upstairs, get the blade and slay her before it's too late. Azt mondja, még csak arra se gondolt, hogy nevet találjam ki magának, szóval remélem látod azt, hogy nem lehet benne megbízni. Senshi the third. Menj vissza a felső szintre, hozd a pengét és öld meg, mielőtt mi túl késő. Itt talán vannak új válasz lehetőségek, nézzük csak... Semmit sem tudok rólad, de... Talán jó okkal vagy ide bezárva. Ó, második lehetőség. Ha én vagyok az első ember, akit már jó ideje látsz, akkor mit ettél és mit ittál eddig? Senshi ezt. I don't see what that has to do with anything. Nem hiszem, hogy ennek bármi köze lenne bármihez is. This is the only time this is ever going to happen, but I agree with the princess. Nocsak. That's hardly relevant. Ez csak most fog egy alkalommal megtörténni, de egyetértek a hercegnővel, ez alig-alig releváns. Okay, but actually, what has she been eating? Steph is the steffiest. The stiffest. The steffiest. An overthinker is the overthinkerest. A hős azt mondja, igen, de igazából mit evette eddig? Ennie csak kell, nem? Azért küldtek engem ide, hogy megöljelek téged. Állítólag elpusztítod az egész világot. Erre nem is mondott semmit, csak rám nézett. De nem hiszem, hogy veszélyes vagy. Is that why they threw me down here? But I don't want to hurt anyone. I like the world, I think. Szóval ezért dobtak engem ide le. De nem is akarok bántani senkit. Azt hiszem, én szeretem a világot. I don't remember much about it, to be honest. I've been down here for so long. Nem is emlékszem túl sok mindenről róla, az igazság. Olyan régóta vagyok itt. That's... How long has she been locked away? Mióta van ő ide bezárva? Did they tell you how I'm supposed to end the world? Azt elmondták neked, hogy hogyan vetnék véget a világnak? Visszadobhatom neki a kérdést, hogy mihez kezdesz majd, ha kiengedlek téged innen.
princess hesitates before responding. She doesn't know. She's been down here too long to have any idea of what she'd do in another life. Igen, a hercegnő hezitál a válaszadás előtt, a hős meg azt mondja, hogy nem tudja. Olyan régóta van itt, hogy fogalma sincs mihez kezdjen. She knows what she'd do. She's just searching for whatever answer she thinks you want to hear. A narrátor úgy gondolja, hogy csak próbál kitalálni egy választ, amit úgy gondolja, hogy mi akarunk hallani. What I do doesn't really matter, right? Az, hogy én mihez kezdek, az igazából nem is számít, nem de? At the end of the day, whatever the two of us have going on down here is about trust. Igen, bizalom kell Whoever nekünk. sent you to slay me claimed I was a threat to the world, but they didn't tell you why. Bárki is küldött le téged, hogy megölj engem, azt mondta, hogy én veszélyt jelentek a világra, de azt nem mondta meg neked, hogy miért. I don't trust that. And I don't think you do either, or you wouldn't have come down here to talk. Én ebben nem bízom, és szerintem te sem, mert akkor nem jöttél volna rá hozzám beszélni. She has a point. We're talking like this for a reason. Igen, jogos, mert jó indokkal beszélgetünk vele. So this shouldn't be about what I do if I got out of here, or me saying the right thing to convince you to save me. Szóval erről nem arról kéne szólnia, hogy én a helyes dolgot mondjam, vagy valami olyasmit mondjak neked, amivel meggyőzlek téged. This is about how messed up this whole situation is. This is my life we're talking about. Ez arról szól, hogy milyen elbaszott ez az egész szituáció, hiszen az életemről beszélgetünk. Do you really think I can even end the world? Why would I even want to? Tényleg úgy gondolod, hogy én meg tudnám semmisíteni a világot? Miért szeretném ezt egyáltalán megcsinálni? We both know that if there's people we can't trust in this situation, it's whoever locked me down here, and it's whoever sent you here. And those two groups are probably one and the same. Mindketten tudjuk, hogy az emberek, akikben nem bízhatunk meg ebben a szituációban, azok, akik engem bezártak ide, és azok, akik leküldtek téged ide. Ez a kettő csoport pedig lehet, hogy egy is ugyanaz. Don't let her turn the tables here. This isn't about trust. This is about risk. We stand to lose. Csinálhatnám azt, hogy egy szó nélkül felmegyek és lehozom a pengét. Sajnálom, nem bízhatok benned. Ez így nem adódik össze. És nem engedhetem, hogy elpusztítsd a világot. Hello, Sirius. Kicsit lecsúsztam a stream elejéről? Lehet. Ez csak nem öllek meg téged, de nem is szabadíthatlak ki. Túl kockázatos. Mi van, hogyha itt maradok veled egy kicsit? Attól mindenki boldog lenne bár. Ezt már próbáltam szerintem. El sem hiszem, hogy így tartottak itt téged ide lent. Kihozlak téged innen, nézzük meg a láncokat. Még mindig jó vagy, loop az egész. Igen, ez a bajom. Ez a bajom nekem is, tehát attól tartok, hogy előbb-utóbb azokhoz az opciókhoz kell nyúlnom, amivel hozom a pengét és bemocskolom a kezemet. Thank you. You turn back to the stairs. You'll regret this. I promise you. But go ahead. Run along and get whatever you're planning to get. Ezt megbánod, ezt ígérem neked, de menj csak. Hozd azt, amit akarsz hozni. You'd better hope that I don't slip these chains before you make it back down here. De jobb, hogy reméled, hogy nem bújok ki ezekből a láncokból, mielőtt visszatérsz ide lentre. She can't, right? She has to be bluffing, but Igen, lehet, hogy blöfföl, siess. Grabbing the blade, both yours and the world's only possible salvation. Okay. If we're sure about this decision, I'll support it. I suppose we have a world to save after all. Hajrá! You slowly creep down the basement stairs. It's quiet. Szépen lassan újra lemész a lépcsőn. Csend van.
Where the princess sat down a moment ago, there's only a severed arm. Kirágta magát. Flesh still chained to the wall. And she is nowhere to be seen. A hercegnő már sehol sincs. Is it just me? Or did this room get a lot bigger? Csak én érzem így, vagy tényleg sokkal jobb lett ez a szoba? Hello? Why don't you come closer? I have something to show you. Miért nem jössz közelebb? Mutatni szeretnék neked valamit. Hajrá! Your eyes dart to the corners of the room. You don't see her. Nézzük, csak körbenézel, de nem látod a hercegnőt. Where is she? Hol van? Csak be maga... Nézd meg a kart. As you step towards the severed limb, you hear the pattering of feet behind you. Hehe. Soft against the basement floor, then loud and desperate against the stairs. Igen, a hercegnő felrohant, amint megpróbáltam a karhoz közelebb menni. You turn to chase after the princess, but she's fast and has too much of a lead. És nem érjük őt utol. Slams the door behind Bezár minket. you and make it to the top of the stairs. No! Thanks for letting me out. I'd return the favor, but I think we both know that I can't trust you to let me stay free. Köszönöm, hogy kiengedtél engem. Viszonoznám a szívességet, de mindketten tudjuk, hogy te nem hagyhatod, hogy szabadon mászkáljak. You should understand. It just isn't worth the risk. Meg kell értened. Nem éri meg a kockázatot. With those parting words, the princess walks away. Her quiet footsteps eventually fading as she leaves you and the cabin to rot. You're stuck here. Igen, helyet cseréltünk a hercegnővel. It can't just end like this. As much as I'd prefer for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened. I'm sorry, but it's over. You don't know how much time passes before the end, but eventually it comes. Igen, előbb-utóbb vége ennek a próbálkozásnak, ami szépen előbb-utóbb eljön. And you end with it. A világnak vége velünk együtt. Második fejezet, a boszorkány. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Szuper, menjünk tovább. A warning before you go any further. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. Don't worry. You can trust us to get the job done. Oh, the opportunist. Ne aggódj, el tudjuk végezni a munkát. The interior wow. is a mess of twisted roots. The walls a chaotic weave of knotted wood that, almost as if by accident, just happens to resemble a room. The floor is damp and earthy, and the only furniture of note is a slab of mud in the shape of a shelf, with a pristine blade perched on its edge. Úgy néz ki az egész viskó belülről, mintha konkrétan egy fának a belsejében lennénk. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. És itt van valami asztal vagy szekrény tákolmája, aminek a tetején ott van a penge. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. No blade. I hope you know what you're getting us into. It'll always be here if we need it. Sure, that was also true last time and we still died, but we definitely know what we're doing this time. Igen, a penge itt lesz, hogyha kell nekünk. Igaz, hogy előző alkalommal meghaltunk, de most tudjuk, hogy mit csinálunk. És a narrátor már meg sem szólja. The door to the basement creaks open, revealing a staircase dug into the muddy earth below. The ceiling is thick with roots that hang like locks of tangled hair. Hihetetlen. A földbe van kiásva ugye ez a járat, amin most lemegyünk. És
fának a gyökerei pedig úgy lódnak itt le, mint hogyha haj lenne. The weak starlight from the cabin windows behind you can barely penetrate the gloom here, only illuminating the edges of an opening below. It shines in the darkness like some kind of massive maw, waiting to swallow you up into the earth. És az egész átjáró úgy néz ki, mint hogy egy hatalmas száj lenne, ami alig várja, hogy bekapjon minket. The air smells of dirt and copper. It's thick and wet, as if your lungs are being coated in mud with each intake of breath. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. Föld és réz illatú a levegő. Nedves és vastagnak érződik, és alig kapunk levegőt. Her voice skitters up from below. Egy hangot hallunk lentről. Something nasty finds itself on my stairs. Come on down. Don't be scared. I probably won't bite. Valami ocsmány kis dolog jön le a lépcsőimen. Gyere szépen le, ne félj! Valószínűleg nem harapok. Hello! I recognize that voice as easily as I recognized your nervous little footsteps coming up the path. I know who you are, and I remember what you've done. Felismerem azt a hangot annyira könnyen, mint ahogy felismertem a kis idegességgel teli lépteidet, ahogy jöttél az útvonalon. Tudom, hogy ki vagy, és emlékszem, mit tettél. She must have you confused with someone else. Valószínűleg összekevert téged valaki mással. She seems friendly enough. Maybe we can talk our way out of this whole situation. Elég barátságosnak tűnik, talán ki tudjuk magunkat beszélni ebből a szituációból. You can't. Unless you slay her right away, she's going to break free and end the world. There's no reasoning with what she is. Sóhaj, nem tudsz. Hogyha nem ölöd meg azonnal, akkor ki fog innen szabadulni, és véget fog vetni a világnak. Nincs értelme vele beszélgetni. Look, I'm just throwing ideas out there. I like to think out loud. I'm the kind of guy who likes a discussion. Don't we want to hear what everyone has to say before making any big decisions? Figyelj, én igazából csak ötletekkel dobálózom is. Szeretek hangosan gondolkodni. Én az a hapsi vagyok, aki szeret beszélgetni, mielőtt még bárki hatalmas ötletekkel dobálózna, mielőtt meghallgatnánk őt. Do you want to hear what everyone has to say? Or do you just want to hear yourself talk? Szeretnéd meghallani, hogy mit szeretne mindenki mondani, vagy csak saját magadra szereted hallani beszélni? Need to stop lingering. Your task is to slay the princess. Siess, igen. You're the boss. Oké, te vagy a főnök. Thank you. Milyen lába van? The basement steps, entering the dark room below. Hello. Köszönöm. Lemész a lépcsőn, aztán belépsz a lenti sötét szobába. You can just make out the shape of the princess in the gloom. She's huddled against the far wall, her eyes bright and glaring from amid the thick roots. Nézzük csak, épp hogy csak ki tudod venni a hercegnőnek a külalakját. A távolban lévő falhoz támaszkodik. Her eyes bright and glaring from among the thick... A szeme pedig fényesen ragyog. And there you are, once again seeming to offer a helping hand while likely hiding the other behind your back. Fine, I'll play along for now. What do you want? És itt vagy újra. Valószínűleg megint megpróbálod felajánlani a segítséged, miközben a másikat a hátad mögött tartod. Oké, játszunk, mit szeretnél? She's acting like the two of you already know each other. Úgy viselkedik veled, mintha már ismernétek egymást. Oh, no. You've already been here, haven't you? Ó, jaj, ne. Már voltál itt, nem de? That's pretty sharp. How'd you figure that one out? Okos. Hogy jöttél erre rá? Call it deductive reasoning. Deductive Well, reasoning. you seem to be great at it. Okay. Do you remember us then? Do you remember last time? Emlékszel akkor ránk? Emlékszel az előző alkalomra? No, I don't. Nem. But you and the princess clearly have a shared reality, even if I'm not a part of it. I won't waste time fighting you on something that's clearly true. Oké, nem tudom, mi történt veletek eddig, de az már tiszta számomra, hogy te és a hercegnő osztoztok egy valóságon, aminek én nem vagyok a része. Szóval nem fogok ezzel kapcsolatban harcolni veletek, ellenetek. I'm just glad we could put all this behind
Én csak örülök, hogy ezt mind magunk mögött tudjuk végre tudni. Is it all behind us? Tényleg mind magunk mögött hagytuk? Just focus on the task at hand. I don't care if you've been here before, and I don't care if you think you'll go somewhere else after this. My world is on the line right now, so I'd appreciate it if you would take this seriously and slay her. Nem érdekel, csak foglalkozz a feladattal, fókuszálj. Most az én világom forog kockán, és szeretném, hogyha ezt komolyan vennéd és megölnéd őt. Let's chatter up a bit first. Maybe we can find a middle ground where everyone's happy. Először beszéljünk vele, hát tudunk találni egy közös utat, ami mindenki boldog. Don't talk to her. You're just going to make things more difficult than they have to be. Ne beszélgessél vele, mert attól csak nehezebb lesz a dolog, mint amilyennek egyáltalán kéne lennie. Well, I seem to remember you having a tongue. Nos, úgy emlékszem, hogy volt neked egy nyelved. Az első választod, elnézést tudunk tőle kérni az előző alkalom miatt. Smart. Let's apologize. Get us back on the right foot. Szuper, kérj bocsánatot, hogy egyből jól indítsunk. Oh, you're sorry. Isn't that nice? You're such a gracious little monster. Ó, hát sajnálod, ez milyen szép, te hálás kis szörnyeteg. If you're sorry, then let me out of here. Prove it. Ha tényleg sajnálod, akkor bizonyíts be és engedj engem ki. Úgy érzem, hogy nem örülsz nekem. Is that a joke? Do you think a joke will charm my trust back? You'll have to try harder than that. Ez most csak egy vicc? Azt hiszed, hogy viccel visszaférkőzhetsz a kegyeimbe? Ennél jobban kell próbálkoznod. Ez a válasz. Lófaszt csináltam veled az előző alkalommal, te zártál engem be, amíg meg nem haltam. Következő. Figyelj, tudom. Az előző alkalommal a dolgok rosszul alakultak. De úgy gondolom, hogy egy sokkal nagyobb dolog van itt a háttérben, és emiatt egyesítenünk kéne az erőinket. Következő. Szóval padhelyzetben vagyunk. Addig egyikünk sem megy sehová, amíg nem bízunk a másikban. Ha nem akarsz harcolni, de én nem akarok harcolni. Következő. Magadtól nem tudsz kiszabadulni? Azok a láncok utolsó alkalommal nem állítottak meg téged. Következő. Why do I have a nagging feeling you're going to stab me in the back? Miért van olyan rossz érzésem, hogy hátba szúrsz engem, ha megpróbálok neked segíteni? Vagy pedig nem bízok benned, és legalábbis nem annyira, hogy kiszabadítsalak téged, vagy hogy közel kerüljek hozzád, elmegyek, viszlát, és itt hagynánk szegényt. Nézzük csak. Menjünk ezzel a másodikon, hogy egyesítsük az erőinket. I suppose you didn't come into my hovel of your own accord, did you? All right. I suppose I could team up. I need a way out after all, and unfortunately you're the only one I have. Úgy gondolom, hogy nem a saját szánt szándékodból jöttél ide az én kis rejtek helyemre, nem? De oké, akkor egyesítsük erőinket. Ki kell jutnom minden, és úgy néz ki, hogy csak te tudsz nekem ebben segíteni. Seems to me like she's offering a mutually beneficial arrangement. We should take it. Igen. Do you know Elfogadjuk. what the word mutually means? Because it sounds to me like she's offering an arrangement that benefits her and her alone. A narrátor úgy gondolja, hogy nyilván nem olyan opciót ajánl fel nekünk a hercegnő, ami mind a kettőnknek jó, hanem csak neki. Szük csak. Nem hoztam le magammal a pengémet, emlékszel? Hogy szedjelek ki téged abból a láncból? Aha. Oh, I don't need you to cut me out. Ó, nem kell az, hogy kivágjál engem. The princess grins as the chains Egyszerűen... Itt is egyszerűen kibújt a láncokból. She could have gotten out of those the whole time. That sneaky little... Szóval egész végig ki tudott volna belőle bújni. A woman after my own heart, really. She knows how to hold her cards close to her chest. Okay. This is why she can't just be abandoned here. If left to her own devices, she'll find a way out. Now stop her. Ezért nem hagyhatod őt magára, mert akkor ki fog jutni saját magától, és most állítsd őt meg. Nem.
Oké, menjünk. Yes, let's. Ok, menjünk. She creeps forward, taking one cautious step at a time until you and she are face to face. Óvatosan megközelít téged, amíg szemtől szemben nem álltuk egymással. She never breaks eye contact, even as the two of you find yourselves face to face. De furán aranyos. Nézzük csak. Egy pillanatra sem veszi le a tekintetét rólad, egészen addig, amíg nem álltok szemtől szemben egymással. She's silent for a long moment, as if testing to see what you'll do now that she's within arm's reach. Egy pillanatra elcsendesült, mintha arra várna, hogy mit fogsz tenni most, hogy egy karnyújtásnyira vagytok egymástól. After you, darling. Priscilla, igen. Let's come and go. It's best if I follow. Csak utána, drága. Oké, én követlek téged. Itt is megvan a kis, mint hogyha infoágakból készített koronája lenne. Oh no, we can't have that. If anyone is going to turn their back on anyone else, she's going to turn her back on us. Igen, a opportunista úgy gondolja, hogy el fog minket árulni, amint hátat fordítunk. It shouldn't matter who leads and who follows. We're working together here. A hős meg azt mondja, hogy nem számít, hogy ki vezet és ki követ, mert együtt dolgozunk. És ha nem számít, akkor menjen előbb a hölgyemény, mondja az opportunist. Igen. Valakinek előre kell mennie, akkor inkább mi legyünk azok, mert legutoljára mi árultuk el a bizalmát. Cannot be trusted. I don't know how many more warnings I have to dole out, but if you help her out of here, you're going to regret it. De a narrátor persze csak azt mondja, hogy ha segítesz neki kijutni innen, akkor meg fogod bánni. Step onto the stairs. That's right. You're the one who's going first. Don't worry, I'll be right behind you, watching every single thing you do. Így van, te mész szépen előre elsőként. Ne aggódj, követlek téged és figyelem minden egyes mozzanatodat. That's exactly what I'm worried about. Pontosan ezért aggódtam. You step onto the stairs and begin your ascent from the basement. The princess follows close on your heels, perhaps even a little closer than you'd like. Elindulsz visszafelé a lépcsőn, a hercegnő pedig követ téged, talán kicsit túl közel, mint ahogy az neked tetszik. Ezt csak azért mondod, mert azt akarod, hogy idegesek legyünk tőle. Igen, azt akarom, de jó indokkal. Nem akarom, hogy azért bízzatok bennem, mert... Nem azért akarom, hogy bízzatok bennem, mert meg akarok titeket győzni, mert tudom, hogy igazam van, ezt miattatok teszem. Fel tudunk menni hátrafelé a lépcsőn, és akkor talán nem tud minket hátba támadni, hogyha felé nézünk. Nem, a lépcsők lényegében egy rakás benőtt gyökér, ez de viccesen hangzik így jobban kimondva, hogyha úgy mész fel, akkor elesel és megütöd magad. Ba! A hercegnő csendben követ téged, és előbb-utóbb már csak karnyújtásnyira van a kijárat. Micsoda megkönnyebbülés. Jól vagyunk, és nem történt semmi. Meg se várod, még átérsz az ajtón, hogy kijelensd a győzelmedet, nem de? Miért mondtad ezt? Azt hiszem, tudom miért. Oh. Érzed, hogy valami belemárt a válladba. Éles, tűéles fájdalom. A hercegnő beléd karmol és megpróbálja a teljes súlyával eltiporni, lehúzni téged. Oh!
bone-shaking thud against the basement floor. You feel something pop. Ouch! Ledobott minket a lépcső aljára, és éreztük, hogy valami eltörik. The princess lands against the far wall, gasping as she struggles to recover from the impact. Micsoda? A hercegnő neki támaszkodik a túloldali falnak, és próbál felállni a becsapódástól. You're still in shock, trying to get a hold of yourself. She grins as you continue to remain exactly where you are, cackling derisively as she watches you realize that you won't be getting up. Még mindig sokkos állapotban vagy, és próbálsz önmagadhoz térni. Vigyorogva néz téged, ahogy realizálod azt, hogy hol vagy most pontosan. A hercegnő pedig vigyorogva néz rád, ahogy rájössz arra, hogy nem tudsz felállni. Wait, why won't we be getting up? Miért is nem tudunk felállni? I'm afraid your back is broken. Oh. One unlucky fall is all it takes, really, and you had several. Eltört a hátunk, azt mondja a narrátor. Egy szerencsétlen esés kell csak az egészhez, és mi jó sok esésen mentünk át. You know what? I'll say it. That sucks. I don't like having a broken back. Apotonisz azt mondja, hogy ez szar. Én nem szeretem, hogy el van törve a hátam. We were going to help her. Why? Why did she do that? De segíteni akartál neki. Miért tette ezt veled? It's what I would have done. Én is ezt tettem veled. Ezt tettem volna. Próbáltál már nem ilyen lenni? Of course not. It's what keeps us alive. Persze, hogy nem. Hát emiatt vagyunk életben, de jaj. And yet here we are, paralyzed and stuck with someone who hates us in the basement of a remote cabin. És lám itt vagyunk. Meg se tudunk mozdulni, és itt fekszünk egy Isten háta mögötti kunyhónak az alagsorában. You must have known this was coming. The arrogance of turning your back to me after everything you've done. Biztosan tudtad, hogy ez lesz a vége. Az arrogancia, ahogy hátat fordítottál nekem mindazok után, amiket tettél velem. Válasz lehetőségek. Nem tudok felkelni, eltörted a hátam. De olyan, mintha az ő jobb karja is egy kicsit recs, mintha ő is esett volna egy hatalmasat. Good night, Overthinker, bye bye, bye bye. Ezt miért csináltad? Próbáltam volna segíteni neked. Soha nem mentünk volna fel azon a lépcsőn, nem, de... Kijuthattunk volna innen, ha bíztunk volna egymásban. Nem tudok felkelni, eltörted a hátam. Oh, I broke your back, did I? You were the one who started this little game. You were the one who chose spite and violence and conflict. If not for your betrayal, I could have had my freedom a lifetime ago. Ó, eltörtem a hátad, nem de? Te kezdted ezt a kis játékot, hogyha... Elkezdted ezt a kis játékot, igen. Te választottad az erőszakot és a konfliktust, hogyha nem árultál volna el, akkor már rég szabad lehetnék. But I'm the victor now, and that means I get to select my prize. If only I could decide which is better. Do I kill you with my own hands? Or do I let you suffer the way you decided to let me suffer? Most én győztem, és ez azt jelenti, hogy én választom ki a jutalmamat. Bár csak el tudnám dönteni, melyik a jobb. Saját kezemmel öljelek meg téged, vagy pedig hagyjalak téged szenvedni, ahogyan te is hagytad, hogy én szenvedjek. Maybe I'll do a bit of both. Talán egy kicsit mindkettőt. See, this is why I wanted her to go first. I had this whole little scheme planned, where once she'd passed by the table upstairs, I'd have said, now pick up the blade and stab her in the back. Ja, ez valószínűleg működött volna. Apotonisz azt mondja, hogy látod, ezért akartam, hogy ő menjen előre. Elterveztem ezt az egészet, hogy ahogy megy előre, és elmegy az asztal mellett, akkor felveszed a kést, és megmártod a hátában. And then you'd say something like, wow, that's an amazing idea that I never saw coming.
Thanks for looking out for us. Aztán te azt mondtad volna, hogy wow, milyen remek ötlet, kösz, hogy vigyáztál ránk. And then you would have done it and we wouldn't be stuck down here with a broken back. Aztán megcsináltad volna, és nem ragadtunk volna itt egy törött háttal. It's just one problem with that. Ezzel csak egy gond van, mondja a hős. And what's that? És az micsoda? She was clearly planning to betray us. And if she was in front of us, she would have gotten to the blade first. Ő egyértelműen megpróbált minket elárulni, vagyis azt tervezte, hogy elárul minket, és hogyha előttünk ment volna, akkor előbb ő ért volna a pengéhez. You're right, aren't you? I thought this whole thing was ironclad, but really it was doomed from the start, wasn't it? Igazad van, nem, de én pedig azt hittem, hogy ez az egész terv kifogásolhatatlan, de a kezdetettől fogva bukásra volt ítélve, nem, de? Hopp! A hercegnő teste megremeg, ahogy próbál felkelni. Ohó, ő is legalább annyira megsérült, mint mi. It seems you're not the only one who's broken. Úgy néz ki, nem csak te törtél össze. Wait, are we both just stuck here? Várj, mind a ketten itt ragadtunk. Certainly seems that way. What a way to go. Look on the bright side. In all this chaos, you may have actually managed to deliver a lethal wound. The world could be saved after all. Azt mondja a narrátor, igen, úgy néz ki, de milyen remek munka. Nézd a jó oldalát. Ebben a hatalmas káoszban képes voltál bevinni egy halálos sérülést. A világ még megmenekülhet. We're going to die together. Isn't that a lovely treat? I wonder how long it'll take. Maybe I'll get to watch the worms lick your bones clean. Együtt fogunk meghalni. Milyen szuper dolog ez. Kíváncsi vagyok, hogy milyen sokáig fog tartani. Talán végignézhetem azt, hogy a férgek lerágják tisztára a csontodat. Is that really what's going to happen now? Tényleg ez fog most történni? Hello? Are you still there? What happens next? Most nem kell elhagynunk ezek szerint a viskót. Senki se válaszol. I think he's gone. Vagyis a narrátor. Something strange is twisting this place out of shape. Valami furcsa dolog facsarja ki ezt a helyet. I wasn't feeling much of anything, but now I feel cold. Eddig nem igazán éreztem bármit is, de most úgy érzem, mintha hideg lenne. Zsups! De nem tudunk neki válaszolni, mert visszatér az emlékünk, és itt a tükör. De rendben lesz, ne aggódjatok. Igen, pedig nem jutottunk ki, ezt mondom én is, hogy ki sem tudtunk menni a viskóból, mert leestünk vissza. Érdekes. I'll see you on the other side, it's going to be okay. Finally, we're going places. Na nézzük. Hogy nézzünk most ki. Unraveled. The remains. Csupa csont és bőr voltunk. Ismét a hosszú csendben találod magad. There's a world beyond the endless walls of the long quiet. We're supposed to be there. Van egy világ a hosszú csend végtelen falain túl. Ott kéne lennünk. Do you know what we'll find out there? Tudod, hogy mit találunk ott? Ez most milyen kérdés? Te tudod? El szeretnéd nekem mondani? Rhetorical. I am not rhetorical. I have only known these spaces, and I have known flickers of the lives you've brought me. Short and violent and full of passion. But all of those flickers end where the long quiet begins. Sírtlen nem jut eszembe a magyarul a rhetorical mit jelent. Nézzük csak. Ismertem ezeket a helyeket. Retorikus? Oké. Retorikus. Én nem vagyok retorikus, köszönöm szépen. Csak ezeket a helyeket ismertem. You're just making that sound? Really?
Nyau. Szóval, költői kérdés. Aha, köszönöm szépen. Szóval, I have known flickers of the lives you brought me. Csak pillanatait ismerem azoknak az életeknek, amiket hoztál nekem. Rövid és erőszakos, és tel is tele vágyakkal. De ezek a felvillanások mind véget érnek, ahol elkezdődik a hosszú csend. I'm asking you because I cannot know your mind. Do you know what we'll find out there? Azért kérdezlek téged, mert nem ismerem az elméd. Te tudod, hogy mit találunk majd ott? Nem valószínű. Szóval... Fák és csillagok vannak ott, és emberek, azt hiszem. Legalábbis kellene, hogy legyenek emberek. There is a warmth and sadness in me at the thought of people. Fresh tears on a winter's day. They are not like us. They do not last. Melegség és bánat van bennem, ha az emberekre gondolok. Egy téli napon, mintha a téli napon friss könnyek lennének. Nem olyanok, mint mi. Nem tartanak sokáig. Do you think that anything is real out there? Do you think that we are real? Gondolod, hogy odakint bármi is valódi? Hogy mi valódiak vagyunk? We are real. Nothing is an idea that dwells in the absence of something. But nothing cannot exist on its own. And because of that, nothing can't exist. Mi valódiak vagyunk. A semmi az egy ötlet, ami valami hiányában létezik, de a semmi saját magában nem létezhet, és emiatt az a semmi nem létezik. Mit gondolsz erről a porhüvelyről? This one is hope, marred by bitterness. She could see the end of the tunnel, and the door was closed on her. She will make for a righteous and weathered heart. Ez a remény, amit megmart a keseredettség. Látja az alagút végét, és azt is, hogy az ajtó számára bezárult. Ő egy igaz, bár sokat viselt szív lesz. Do not mourn her. She is finally on the other side. Ne gyászold őt, ő már a túloldalt van. Tudod, mi fog történni, ha felébredsz? If I did, I would already be awake. Ha tudnám, akkor már ébren lennék. Amikor visszaküldesz engem, nem vagyok egyedül. Vannak hangok, kik szólnak hozzám. Némelyik én vagyok, de egy közülük mindig valaki más. Őt narrátornak hívom, és mindig azt akarja, hogy megöljelek téged. Neked van egy narrátorod? És a porhüvelyeknek is van egy? No, their thoughts are quiet. Do you think your narrator lives in the spaces beyond? Nem, az ő gondolataik csendesek. Úgy gondolod, hogy a te narrátorod a túloldalon leledzik? Lives in the space beyond. Igen, nem tudom miért, de ezt valamiért egyszerűen csak tudom. Ez az első válasz, következő. Igen, ő a túloldalt él, és nem tudom, mit fogok tenni, hogyha megtalálom őt. Következő válasz. Igen, és amikor megtalálom őt, akkor végre válaszokat kapunk. Következő válasz. Igen, ott él, és ha megtalálom, akkor megölöm. Utolsó válasz. Igen, ott él.
De ezt jobb, ha magadban tartod. Menjünk az elsővel. Igen, ott él, nem tudom miért, de ezt valamiért tudom. I am on the cusp of my awakening. Perhaps you are on the cusp of yours. Én már az ébredésem közelében járok, talán te is. Hány porhüvelyt kell még hoznom neked? One. Egyet. Whatever you bring me next will be enough. And then gravity will pull the others back to me. I will be singular. A final multitude. Egyet. Bárkit is hozol legközelebb, a számomra elég lesz. És a gravitáció a többieket majd visszahúzza hozzám. Végre egy leszek. Egy végső többség. A Stranger útvonalat, azt az a baj, kihagytuk teljesen, abban már vissza sem tudok menni, a sztori azon részét nem ismerjük sajnos meg. Hogyha ez az utolsó alkalom, van bármi kívánságod, hogy mit hozzak neked? These gifts are a conversation, and each one shows me the contours of your heart. The only thing I want to see is what you choose for me when the thread is fully drawn. Ezek az ajándékok mind beszélgetések, és mindegyik számomra a szíved egy különböző kontúrját, különböző színét mutatja meg. Az egyetlen dolog, amit én látni akarok, az az, hogy mit választasz nekem, mikor már elfogytak a szálak. Akkor hajrá! The next time I see you, each of us will finally know what we are. Legközelebb, ha találkozunk, mindketten tudni fogjuk, hogy mik vagyunk. I will be here, waiting for you. Itt leszek és várlak téged. Éha. You're on a path in the woods. Bring the witch to her. Path, Ez volt a következő Steam achievement, amit megkaptam. That's the spirit. You make your way up. Na viszont most hogy közelítsük meg a dolgot vajon? The interior of the cabin is all the blade is. Őszintén nem tudom. Annyira nem akarok vele szemét lenni, meg rátámadni, az annyira helytelennek tűnik. Úgy ugye nálam van a penge. Bár ez is egy lehetőség. Ezt a kiszabadítást ennél az első fejezetnél már rengetegszer próbáltuk, és mindig meghalunk a végén. Ugye az, ami az első fejezetben nem igazán végződhet úgy a dolog, hogy együtt kisétálunk, hanem mindig történik valami, ami miatt az első fejezetben meg kell, hogy halljunk. És az fogja valahogy tovább gördíteni a második fejezetben a hercegnőnek a jellemét. The door to the her voice. Who's there? She sounds. Don't let it fool. It's time to slay. Én is így gondolom, hogy... You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall. Igen, ezt egy útvonalat nem jártuk még végig, hogy nem szólok hozzá, csak oda megyek és... nyek. Coldly focus on the task at hand. And there you are. Are you here to kill? You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Oh? No talking then? Fine. What even makes you think you can kill me? Ó, egy szó sem szólsz? Rendben. Mégis miből gondolod azt, hogy meg tudsz engem ölni? I'm probably chained up in this basement for a reason, right? Okay. And if so, you should just... She's unarmed. You lunge forward without a moment's hesitation. Habozás nélkül előre ugrasz.
You feel flesh easily give way and look down to see your blade already sinking deep into her heart. Oh. This is it, isn't it? I'm almost embarrassed. I should have seen that coming. But I have to wonder. Oké, szóval a mellkasába mártottuk a tőrünket, könnyen. Mire a hercegnő azt mondja, hogy ez mennyire szégyenteljes, erre számítanom kellett volna, de muszáj megkérdeznem. Do you actually believe this was enough to kill me? De tényleg úgy gondoltad, hogy ez elég lesz arra, hogy megölj engem? Ahhoz, hogy megölj engem? Úgy néz ki biztos abban, hogy nem halhat meg, mondja a hős. Yes. Even as she lays there dying, she entirely believes herself to be alive and well. A narrátor azt mondja, hogy igen, ahogy itt fekszik és haldoklik, meg van győződve abban, hogy ő él és egészséges. It's over, isn't it? She stopped breathing moments ago. That arrogant look still plastered on her face. De ennek vége, nem de? Már pillanatokkal ezelőtt abban maradt a lélegzése, de ez a önelégült tekintet ott maradt a fején. But is it over? Really over? De ennek tényleg vége van? Válasz lehetőségek? Hát persze, halott. Következő nem vagyok benne biztos. Olyan, mintha lenne még valami trükkje a tarsajában. Vagy pedig, na náhogy nem, ez túl könnyű volt. És menjünk ezzel tovább. It's over. Don't get all worked up. Narrátor, de igen, vége. Szóval ne izgulj emiatt. We should make sure. What's the harm in checking for a pulse? Jobb, ha biztosra megyünk. Mi baj van azzal, hogyha megnézzük a pulzusát? I really don't think you should do that. A narrátor azt mondja, nem kéne ezt csinálnod. Why shouldn't we? Is there something you're not telling us? Miért is nem, mondja a hős. Valamit te nem mondasz el nekünk? I've told you everything that's happened with complete accuracy. The princess is dead. Your blade pierced her heart. There's no coming back from that. A narrátor azt mondja, hogy mindent elmondtam neked tökéletes pontossággal, ami történt. A hercegnő halott, átszúrtad a szívét, és ebből már nem tud visszajönni. Biztonság kedvéért nyomok itt egy mentést. De ja, eddig folyton a narrátor ellen mentünk, most próbáljunk meg vele menni, hogy oké, persze meghalt, menjünk innen. Exactly. It's over. With your work done, you make your way back up the stairs, closing the door to the basement behind. Visszamentünk, bezártuk mögöttünk az ajtót. Why do I feel like we've done something terrible? Miért érzem azt, hogy valami szörnyűt tettünk, mondja a hős. You did kill someone. Greater good or not, something would be very wrong with you if you didn't feel at least a little bad. But it was for the greater good. One of these days that will sink in and help ease your guilty conscience. Hát végül is megöltél valakit. A nagyobb Joe érte vagy sem. Valami nagyon nem stimmelne veled, hogyha egy picit nem éreznéd emiatt rosszul magad. Egy nap talán majd ez könnyíteni fogja a bűntudatodat. A bűntudatodat. But that day isn't today. Let's just get out of here. De ez nem ma van. Menjünk innen. You open the cabin door, ready to return to a world saved from certain doom. Kinyitod a viskó ajtaját, készen arra, hogy visszatér egy olyan világba, amit megmentettél a biztos pusztulástól. Only a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find is nothing at all. Where a lush forest stood mere minutes ago, the only thing in front of you now is the vast emptiness of some place far Biztos kaszás. Biztos kaszás, mert legalább egy útvonalat ki is hagytam azzal, hogy nem csináltam semmit, és hagytam, hogy egyszerűen lejárjon az idő. A Stranger, tehát azt nem is láttuk, hogy az hogy fog kinézni. Szóval a narrátor azt mondja, hogy de ez nem egy olyan világ, amit...
Igen, egy nagy büdös semmit találunk idekint. What happened? Mi történt? Everyone is fine. It's just that you and the cabin are now far away from them. Don't worry. Hello, László. You'll be safe here. This is good. Everyone is happy. You'll be happy. A narrátor azt mondja, hogy mindenki rendben van. Csupán egy olyan viskóban vagy, ami messze-messze van tőlük. Ne aggódj, ők biztonságban vannak. Ez jó, mindenki boldog, te is boldog vagy. Válaszok. Ez baromság, engedj engem ki innen. Második. Oké. Harmadik. Ennél azért sokkal jobb végre számítottam, hogyha megmentettem volna a világot. Menjünk a harmadikkal. In fact, now that the princess has been slain, endings are a thing of the past. No. This is the beginning of eternity. Your reward. Ez a jutalmunk, bassza meg. Szóval ez nem befejezés, de így, hogy a hercegnőt megölték, a befejezések most már a múlt dolgai maradtak, és nem. Ez a kezdete az örök létnek, örökké valóságnak, ez a te jutalmad. This is what's best for everyone. Trust me. Mindenki számára ez a legjobb. Bíz bennem. Time passes. You can't be sure if it's days, or months, or years, or even decades. It's all a wonderful, boring blur. You've never been happier. Telik az idő, nem vagy benne biztos, hogy napok, hónapok, vagy évek, vagy évtizedek teltek el. Mindegy csodálatos, unalmas összemosódott szarság. Ennél nem lehetsz boldogabb. Psst. Hey, we're not just gonna stay here forever, right? Hé, nem fogunk örökké itt maradni, nem de? Nem hallottad a narrátort? Én kibaszott boldog vagyok. No, do you have any idea how to get us the heck out of here? Of course we are, I like it here. Are we really happy? Or is he just telling us that we are? Tényleg boldogak vagyunk, vagy csak a narrátor azt mondja nekünk, hogy azok vagyunk? Válasz lehetőségek. Második, nem, én boldog vagyok, biztos vagyok benne. Első, oké, lehet tényleg nem vagyok annyira boldog. És ezt nem csak azért mondom, mert csak veled beszélgetek itt. Good, because I have an idea to get us out of here. Though you're probably not going to like it. A hős azt mondja, hogy oké, van egy ötletem, amivel ki tudunk innen jutni, bár lehet neked nem fog tetszeni. The blade. We can use the blade to get out of this. A penge segítségével ki tudunk innen jutni. I can hear everything you say, little voice. There's only one thing it would want you to use that blade on, and I'm afraid that thing is you, dear hero. Mindent hallok, amit mondasz, kicsi hang. Csak egy dolog maradt, amin használhatod azt a pengét, és attól tartok, hogy ez már csak te vagy, kedves hős. He's right. It's the only way out. Így van, ez az egyetlen kiút. Do you hear that? It wants to take this happiness away from you. It wants this wonderful place to end. Hallod ezt? El akarja tőled venni az egyetlen boldogságod, ezt a fantasztikus helyet, ennek akar véget vetni. Do you not? There's more for us to do, and the only way for us to do it is to take that blade and use it. De tán nem. Sokkal több dolgunk van ennél, és az egyetlen dolog, amit tudunk csinálni, az, hogyha lemegyünk és használjuk azt a pengét. Don't you dare. Nem merészeld. Igen, azt nem fog minket megölni, hogyha használjuk magunkon a pengét. How astute. You are absolutely correct. Using the blade to kill yourself would kill you. And you shouldn't do it. De igen, és nem kell ezt tenned. In a sense we die, but looking at things from another angle, are we even really alive anymore? This place, it's nothing. It's absolutely nothing. It's just the same thing. Constantly, forever. Nos igen, egy bizonyos értelemben meghalnánk, de hogyha más szögből nézünk rá, egyáltalán életben vagyunk még egyáltalán. Ez a hely az abszolút semmi, az abszolút üresség. És minden egy is ugyanaz, örökké megállás nélkül. I know this is out there, but trust me, I know using the blade will work. Ne is írjál többet, kasszás, köszi szépen.
Bíz bennem, tudom, hogy működni fog az, hogyha megragadjuk a pengét és tovább megyünk vele. Az a kis hang nem akarta, hogy megöld a hercegnőt, nem akarta, hogy boldog legyél. Válasz lehetőségek. Jobb, ha jól gondolod ezt, mert nagyon ideges leszek, hogyha meghalunk itt. Második. Csak azért, mert így gondolod, azért nem kockáztatom a halált. Bármit, hogy kiszabaduljunk ebből a pokolból. Vagy pedig... Oké, nem tetszik nekem ez az ötlet. Inkább itt maradok és még egy kis darabig nem csinálok semmit. Thank you. Jussunk ki ebből a pokolból, köszönöm, azt mondja. I made this happy little place for you. Is this not a good enough reward for saving the world? An eternity of bliss? You ingrate? Na nézzük csak. Narrátor azt mondja, hogy létrehoztam neked ezt a boldog kis helyet. Ez nem elég jó neked ahhoz, azért, amiért megmentetted a világot? Egy örökkétartó boldogság? Te hálátlan. Fine. Whatever. For the first time since time stopped meaning anything, you throw open the door to the basement and walk down the stairs. Igen, ez így elég szar. Nekem se tetszik ez az árk így, amin most megyünk tovább. Oké, mindegy. Most így az első alkalommal, amióta az idő megállt, és nem jelent már számodra semmit, feltéped az alaksor ajtaját, és lemész. Oké, a hercegnő már csupa csont, és por, viszont a penge még, ahogy benne áll, még mindig ugyanolyan jó állapotban van, mint a nap, amikor megmártottad a mellkasában. Egy új videókártyának jobban örültem volna. Felveszed a pengét, megdöföd vele magad, és meghalsz. The end. Nice knowing you. Itt a vége. Ó, második fejezet, a szellem. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. You're here. A warning. If she will lie, she won't be a problem. Voice of the Cold. Ő nem fog gondot jelenteni. Büfékocsi megérkezett. Hello, Mystic. The interior of the cabin is cold, a soft odor of dirt permeating the air. Cobwebs flutter in the corners. You can hear wind whistling outside, banging the shutters against the windows. The only furniture of note is an elegant antique table with a pristine blade perched on the edge. Nézzük csak. A kabin belseje hideg, és a por finom puha illata járja át a levegőt. A sarkokban pókhálók lengedeznek. Hallod, hogy a szél fúj odakintről, és csapkodja az ablaknak a külső takaróit, amik... Oké. És csak egy asztal van egy pengével rajta. Jó reggelt! Igen, izgulunk a játékon, jó reggelt! Olyan, mintha már régóta senki nem járt volna itt. Ahogy mondtam, a hercegnő már halott, már rég megöltük őt. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. Kibaszott álmos vagyok már én is, de ez a játék annyira hangulatos, úgy szeretnék a végére érni ennek a végigjátszásnak. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. Oh, Mystic, sajnálom. There was a mirror a second ago, and now it's gone.
Let's not spend much longer worrying over it. Clearly it's not even important enough to be acknowledged. Jó van. Menjünk le az alagsorba. The door to the basement groans open, revealing an old banister and a creaky wooden stairwell. Everything is coated in a thick layer of dust. Ingrid, hello! Feel it settle into your lungs as you breathe Nem kell a in the kés. stale air. Nem kell a The very kés. building itself feels dead. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. Igen, az egész házi komos elhagyatottnak és halottnak érződik. Room below is silent. Nobody's here. Naturally. As much as I appreciate the optimism, you shouldn't be so sure. I guess we'll just have to go down and see. Menjünk és nézzük meg, hogy a hercegnő itt van-e. As you descend the final Ha! step, the form of the princess comes into view. A skeletal body, lying in a heap on the floor, its wrist still bound to the wall by a thick chain. Ahogy leérsz az utolsó lépcsőfokra, meglátod a hercegnő alakját. A teste fekszik a földön, és még mindig hozzá van láncolva a földhöz, egy vastag lánccal. Okay, she's definitely dead. Oké, határozottan halott. It's just like I told you. Ahogy mondtam neked, hoppá! The top of a head appears from underneath the floor. Mielőtt befejezed a gondolatodat, a hercegnőnek a kobakja kibukkan a föld alól, a padló alól. De kibaszott aranyos! Followed by a mischievous skeletal grin. Egy pár halott szem néz rád, és... és komisz koponya mosolyával néz téged. And finally, the rest of the body floats up to join the head. Wait, this isn't right. What's going on here? És itt egy X, ahol megmártottuk szegényben a tört. De milyen aranyos! És végül az egész test fellebeg a levegőbe. Join the air. Oh! Viszont az ő kezén is rajta van még a lánc. Ghost! Ez szellem! Ez a Scooby-Doo része a játéknak. Oh. Wow. How absolutely terrifying. What's a ghost supposed to do to us? Ó, milyen félelmetes. Egy szellemnek mi dolga van velünk? Oh, it's you. Hiya, Keller. I was hoping to see you again. I have some issues with how our last meeting went. Ó, hello, gyilkosom. Reméltem, hogy találkozunk még legalább egyszer, mert vannak bizonyos gondjaim az előző találkozásunkkal. The princess drifts across the room into your orbit, gently running her fingers across your shoulders and down your neck as she circles you. Okay. A hercegnő lassan közel repül hozzád, gyöngéden végighúzza az ujjait a válladon, egészen a nyakadon, ahogy körbe repül téged. Her touch is cold and ethereal, formless yet real enough that her icy fingertips send shivers dancing across your skin. Érintése hideg és nem világi. Az alaktalan, ám de mégis jéghideg újhegyei érintésétől kiráz téged a hideg, ahogy végig táncol a bőrödön. So she has a body, and she's right there. Minden egyes alkalommal új szuper képességet fedezünk fel benne. We don't even need a blade. She looks fragile enough to me. Szóval van teste, és itt van, és konkrétan itt van. Valószínűleg meg tudnánk még egyszer ragadni, és meg tudnánk ölni őt, ha akarnánk. De most már nincs is szükségünk pengére. Elég törékenynek tűnik számomra. Megragadjuk őt, vagy várunk és megvárjuk, hogy alakulnak a dolgok. Egy szellemet? Igen, pontosan. Látom, már nincs nálad többi az idegesítő kés. So,
Does that mean you regret what you've done? Are you here to apologize and make nice? Beg for absolution, maybe? Szóval ez azt jelenti, hogy bánod már, amit tettél? Azért jöttél, hogy bocsánatért könyörögj, és mindent helyre tegyél, és megváltásért esedezzél? Because I might be interested in seeing a little begging. Mert engem lehet érdekelne talán, hogy egy kis könyörgést lássak tőled. Első válasz lehetőség. Megöltelek. Mit csinálsz azzal, hogy nem vagy halott? Mit csinálsz itt azzal, hogy nem vagy halott? Második. Tudod, hogy miért jöttem vissza? Harmadik. Ne jázd itt az áldozatot. Te fenyegettél engem előző alkalommal. Nem. Mi mentünk és szúrtuk le őt, szóval nem. Sajnálom, hogy megöltelek előző alkalommal. Nem szabadott volna ezt tennem. Következő. Azt akarod, hogy meghalljak? Azt akarod, hogy megöljem magam azért, hogy kielégítsem a beteges fantáziádat? Mert azt már megtettem egyszer, és nehéz lenne még egyszer megtenni. Következő válasz lehetőség. Nagyon sajnálom. Valahogy kárpótolhatlak téged? Következő válasz lehetőség. Az emberek, akik azt akarták, hogy megöljelek, átvertek engem. És az ellenségem ellensége a barátom, szóval egyesítsük erőinket. Következő válasz lehetőség. Mit akarsz tőlem? Azutáni válasz lehetőség. Hogyha tudtam volna, hogy ide jutunk, anélkül beszéltem volna veled, nem bántottalak volna. Megint csak következő. I died too, and I'm not floating around like you are. What happened? Én is meghaltam, és mégsem lebegek itt, ahogy te. Mi történt? Miért vagyok én más, és miért vagy te más? Következő, te meghaltál. És legalábbis többnyire halott vagy. Mit tudsz tenni azért, hogy kárt tegyél bennem? Jó, én rengeteg mindent lehet neki így mondani. Következő. Miután megöltelek téged ebben a kabinban, úgy gondolom, hogy talán teleportált az egész hely. Már nem voltam többé az erdőben. Az idő nem jelentett többé semmit, és meg kellett magamat ölnöm ahhoz, hogy ki tudjak jutni onnan. Következő válasz lehetőség. Azt hiszem, jobb, ha elmondom neked, hogy azért küldtek engem, hogy megöljelek téged. Mert a világ végét jelentetted volna. Következő. Azt mondták nekem, hogy miattad fog elpusztulni a világ. Következő. Oké. Az, hogy megöltelek téged, az határozottan nem működik. Mit akarsz? Következő. Oké, csapat. Kifolytam az ötletekből. Ki mit gondol? Jaj, de rossz. Jaj, de rossz. Olyan fura fekete humora van ennek az egésznek. Szóval. Ne haragudj, valahogy te kárpótolhatlak téged? Of course there is. You can give me the only thing I've ever wanted. A way out of the space mount. The place won't let me leave. Hát persze. Kijuttathatnál engem ebből az alagsorból. Ez a hely nem enged engem el. I've tried. Before you came back to me, I explored every inch of this place, even the spaces between the walls. But I never found a way out. I always wound up right back here. Már próbálkoztam, mielőtt visszajöttél volna hozzám. Minden egyes centiméterét felfedeztem ennek a helynek, még a falak közötti helyeket is. De sosem találtam meg a kiutat, mindig visszatértem ugyanide. Maybe we should just leave. If she can't get out on her own, then why do we have to do anything? We could probably walk out right now and everything will be fine. Lehet egyszerűen csak el kéne mennünk, mondja a hős. Hogyha ő maga nem tud önmagától kijutni, akkor miért kéne bármit is csinálnunk?
Lehet egyszerűen csak ki tudunk sétálni anélkül, hogy tennünk kéne bármit is, és minden rendben lenne. Hasn't got out and can't get out are two very different things. Az, hogy nem tudod kijutni, és még nem jutott ki, az két különböző dolog. It'd be dull anyway. It's more interesting if we make a choice. Igen, ez a játék kézzel rajzolt teljes mértékben. Cold azt mondja, hogy az unalmas lenne amúgy is. Sokkal érdekesebb, hogyha hozunk egy döntést. But you can come and go as you please, can't you? So, let me hitch a ride. De te úgy jársz, Kelsey, hogy szeretnél, nem? De hadd jöjjek veled. After all, you owe me. Már annyira nem aranyos mi. Mindazok után tartozol nekem. Absolutely not. Narrátor, nem. Is she asking if she can possess us? Az kéri, hogy megszálljon She minket. is. And I hope I don't need to explain why you can't let that happen. It would be catastrophic if she managed to escape this place. And if you let her in, there is very little anyone could do to stop her. Igen, azt kéri tőled, és remélem nem kell elmagyaráznom neked, hogy miért nem szabad ezt engedned. Katasztrofális lenne, hogyha... I'm such a lucky boy. I can't wait to go home. I'm such a lucky boy. I can't wait to go home. Szóval az katasztrofális lenne, ha kijutna innen. Would she be able to see us if we went along with it? Vajon látna minket, hogyha mi is beleegyeznénk? Now isn't that an interesting thought? We could finally bring her face to face with him. I wonder what she would have to say to the one who wants her dead so badly. Na, az egy érdekes gondolat, akkor talán a narrátorról is szemtől szembe találkozhatnának. Kíváncsi vagyok, mit mondana neki, hogyha a narrátor akarja ennyire, de ennyire holtan látni őt. You won't like how things play out if you go down this path. Nem fogsz örülni annak, hogyha így folytatódik ez a történet. Nézzük csak, válasz lehetőségek. Mi van, ha nemet mondok? Következő... Ez csak átmeneti lesz, ugye? Hogyha kijutunk, akkor kiszállsz belőlem, ugye? Hogyha beengedlek téged, következő válasz lehetőség, akkor még mindig én fogok irányítani? Sure, why not? Persze, miért is ne? That doesn't sound very reassuring. ez nem hangzik túl biztatóan. Could be the best way to trap her for good. Doesn't seem like it would be very easy to end the world from inside someone else's body. Lehet az lenne a legjobb megoldás arra, hogy csapdába ejtsük őt. Úgy néz ki, hogy nem lenne számára túl egyszerű megsemmisíteni a világot, úgyhogy közben valaki másnak a testében van. That is a very dangerous train of thought. Ez egy nagyon veszélyes gondolatmenet. Before I agree to anything, we need to talk about what happens after you leave this place. De ez már tudjuk, ez baromság. Oké. Gyors mentés. Tudunk még vele beszélgetni, hogyha erre bökök, hogy még át kell ezt gondolnom? Take your time. I know it's a lot to think about, but I'm very good at waiting. Csak nyugodtan, tudom, hogy ez rengeteg dolog, amit át kell gondolnod, és én nagyon jó vagyok a várakozásban. Tudod, hogy miért jöttem vissza? How should I know? Why does anyone come back? Maybe I have unfinished business with you. Or maybe you have unfinished business with me. Honnan tudnám? Miért jön vissza bárki is? Talán kettőnknek van még befejezetlen elintézni valója egymással. All I know is there's a hole in my chest. Not the big obvious one that you put there. There's something older and deeper. Csak annyit tudok, hogy van egy hatalmas lyuk a mellkasomban. És ez nem az a nagy hatalmas lyuk, amit te okoztál ott, hanem valami sokkal régebbi, valami sokkal mélyebb. A nagging reminder that I'm not where I'm supposed to be. Egy folyamatos
gondolat, ami piszkál engem, hogy nem ott vagyok, ahol lennem kéne. Mit gondolsz, hol kéne lenned? Home. Otthon. And just where is home, I wonder? És vajon hol lehet ez az otthon? I don't know where home is. I just know it isn't here. But I can feel it calling to me from someplace far away. Nem tudom, hol van ez az otthonom, de azt tudom, hogy nem itt van. De hallom, érzem, hogy hív engem valahonnan messzi helyről. Wherever I'm supposed to be, it's out there. Bárhol is kell lennem, az odakint van. How specific. Milyen specifikus. And how convenient for her. You see what she's doing, right? She's suggesting that the only way you can rid yourself of her would be to let her out, which, in case you haven't been listening, will spell the end of the entire world. Bla bla. Ja. Hol volt az a válasz lehetőség, ami nagyon tetszett még nekem? Nem. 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 Oké, az úgy néz ki, mintha valamiért eltűnt volna. Oké, annyit elmondhatnék neked, hogy miért küldtek engem, hogy megöljelek téged, hogy de a világ végét fogod okozni. And what? You just believed that? You killed me without giving it any thought? That's cold. Na és aztán te ezt csak így elhitted? Bármiféle fajta gondolkodás nélkül megöltél engem? Hát ez elég kegyetlen. That's rich coming from her. Every time she touches us, it's like we freeze over. De csak kibeszél. Minden egyes alkalom, amikor hozzánk kér, megfagyok. She's right, though, but that's neither here nor there. What's done is done. What we do from this point forward is all that matters. Let's try not to let emotion get the better of us. Bár igaza van. Habár ami megtörtént, innentől kezdve csak az számít, hogy előre menjünk, és ne engedjük, hogy az érzelmeink felülkerekedjenek. Nos, egyértelműen ez hibás dolog volt, ilyen, hogy így gondoltam. Mégis mit hittek, hogy egy egyszerű kis döféstől meg megállítod a világ végét? Szóval tényleg volt egy előző alkalom, mondja a narrátor, és tényleg sikerült őt megölnöd. És szeretném azt gondolni, hogy ez volt az első alkalom, de nincs értelme Deluruban élni. Az első? Nem számít, csak ez számít, hogy... If you truly managed to slay her last time, that doesn't mean she wasn't a threat. It means you did something heroic. Ne becsüld alá a saját képességeidet, hogyha az előző alkalommal sikerült őt megölnöd, az azt jelenti, hogy nem jelent számodra fenyegetést, és valami hűsies tettet hajtottál végre. A misspoken word could bring about the end of everything just as much as a blade or even the mere existence of an idea. A fenyegetések különböző méretekben és formákban léteznek. Egy rosszul kimondott szó is mindennek a végét okozhatja, ugyanúgy, ahogy egy penge, vagy akár egy egyszerű ötlet. Jó okkal választottak ki téged erre a munkára. That's right, killer. I'm not a threat to anyone. And even if I was, I'm hardly a threat anymore, wouldn't you say? Így van, gyilkosom. Senkire sem jelentek veszélyt, és hogyha veszélyt is jelentettem volna, most már nem igazán, nem de?
Mihez fogsz kezdeni, hogyha kisegítelek téged innen? I don't know. Maybe I'll just fade away. Finally able to rest once I'm free from my unfinished business. Maybe I'll find someone to haunt. Nem tudom, talán egyszerűen csak eltűnök. Talán végre meg tudok pihenni. És minden egyes befejezetlen dolgaimtól megszabadulok, vagy pedig találok valakit, akit átkozhatok. Maybe I'll haunt you. Talán majd téged kísértelek tovább. It's a tough question, asking someone what she's going to do with her life. Kemény kérdés ez. Azt kérdezni valakitől, hogy mihez kezd majd az életével. The princess leans in close and pauses, the frigid air between you stale and unmoving. A hercegnő közel hajol és egy pillanatra megáll. A levegő köztetek megmerevedett. Főleg, ha valaki halott. She pulls back with a playful giggle. Játékos kacogással visszahajol. I don't think most living people could answer that either. Does anyone actually know who they are or what they want? Nem hiszem, hogy az élő emberek ezt meg tudják válaszolni továbbra sem. Szerencsére én nem Tudja bárki is, mit akar és mi ő valójában? Na jól van. Akkor hát... Oké. Eleget gondolkodtam, gyere baba! The princess swims through the air in front of you, pausing for a brief moment as her dark-rimmed eyes stare deeply into yours. There's a hunger in her gaze. A hercegnő szépen lassan közelebb úszik hozzád. Egy pillanatra megáll, ahogy a szemei belebámulnak a tiédbe. Egy bizonyos éhséget látsz a tekintetében. You're really trying to make it up to me, aren't you? Thanks for being a pal, killer. I mean it. De tényleg próbálsz kiengesztelni engem, nem de? Kösz, hogy ekkora haver vagy, gyilkosom. Tényleg. What are you doing? Don't just let her in. How many times do I have to tell you? Mégis mit művelsz? Ne engedd őt be. Hányszor kell neked elmondanom azt, hogy... See you soon. Hamarosan találkozunk. She rushes forward and then she's gone. A sharp chill spreads across your body. It starts in your chest, a freezing numbness flowing out from your heart, all the way down your limbs, your mind growing cloudy and confused as it settles over your very soul. Előre íramodik, aztán eltűnik. Egy éles hidegérzés halad végig az egész testeden. Kezdve a mellkasodban, majd ez a fogyasztó bénulás elindul az egész szívedből, egészen a végtagjaid végéig. Az elméd, hát nem tudom, hogy mondjam ezt jól, de elhomályosul, ahogy ez a zavarodottság rátelepedik a lelkedre. Nem hiszem, hogy ez tetszik nekem. Még visszavonhatjuk ezt? I'm afraid it's too late to stop now. The numbness gives way to a stabbing pain, your muscles twitching and convulsing violently, each involuntary movement causing more waves of agony to ripple across your body. Attól tartott túl késő ennek megállj parancsolni. Hatalmas fájdalmak járják át a tested. You collapse to the floor, and everything goes dark. Összeesel és minden elsötétül. Come on, you. You've got to get up. I know everything feels heavy right now, but we still have to get out of here. Gyerünk, fel kell kelned. Tudom, hogy most minden nehéznek érződik, de így is fel kell pattannod, hogy kijussunk innen. Elködösül? Ja, igen. So this is what it's like to be you, huh? Disembodied voice narrating your every move? Szóval ilyen lehet a test a helyedben lenni, nem de? Egy alaktalan hang narrálja minden egyes mozdulatodat. So, it doesn't work like that for you? Szóval ez számodra nem ilyen? Clearly it doesn't, or she wouldn't have commented on it. Nyilvánvalóan nem, különben nem tette volna szóvá. All these shards of broken glass on the floor.
Are they also supposed to be you? Ezek a összetört darabok a földön, üvegdarabok a földön, ezek is téged szimbolizálnak? Ezek te vagy? I'm not a shard of broken glass. Hey, én nem egy törött üvegdarabka vagyok, hanem... It's okay. You can finish your thought. Oké, nyugodtan fejezd be a gondolatmeneted. A voice? Me is what I am. Én egy hang vagyok? Hát én vagyok. Who cares what we are? We exist. That's all that matters. Igen, hallja őket, nagyon jó. Kit érdekel, hogy mi vagyunk mi? Mi létezünk, és csak ez számít. You don't have to fight. We'll all be out of here soon. Nem kell harcolnotok, összevesztetek, hamarosan úgyis kijutunk innen. No, it matters. What we are matters. If I'm a shard of broken glass, then that raises some questions about certain other voices in here too. Nem, ez számít. Az, hogy mi vagyunk, az határozottan számít. Hogyha én egy darab törött üveg vagyok, akkor az felvet pár kérdést, pár bizonyos más hangokról idebent, ugyanúgy. I'm clearly the same thing you are. Én határozottan ugyanaz vagyok, mint ami te. They're not listening to me. Do they not listen to you either? Nem hallgatnak rám. Rád sem szoktak hallgatni? I'm not talking about you, I'm talking about him. Nem rólad beszélünk, hanem a nagybetűs róla, gondolom a narrátorral. You don't need to know what I am. Aha. You just need to know that I'm different from you. More important. Nem kell tudnod, hogy én mi vagyok, csak annyit kell tudnotok, hogy én más vagyok, mint ti. Sokkal fontosabb. So, you're the one who pulled the strings and made me dead. I can tell you don't belong here. You're barely even there. Like the shape of something left behind. You're more of a memory than a person. Szóval te vagy az, aki úgy intézte a dolgokat, hogy meghalljak. Meg tudom rólad mondani, hogy hogy neked nem szabadna itt lenned. Szinte alig vagy itt. Mintha valami alak lennél, akit itt hagytak, hátrahagytak. Sokkal inkább egy emlék vagy, mint egy személy. Ez bunkó. You're kind of like me, actually. Egy picit olyan vagy, mint én, az az igazság. Just going to ignore her. You push yourself off the ground. The princess is nowhere to be seen. Obviously she's nowhere to be seen. Oké, nem fogok rá figyelni. Felkelsz, és a hercegnő nincs sehol. Na, náhogy nincs sehol. Because I'm in here with all of you. Everybody knows that. Mert itt vagyok bent veletek, mindenki tudja ezt. I'm setting the stage. The room is empty because you made a spiteful, idiotic and all-round foolish decision. Oké. Beállítom szépen a színpadot. A szoba üres, mert egy rettentő idióta buta döntést hoztál. You don't have to let him get to you. You're better than that. You're starting to make things right. Nem kell engedned, hogy telebeszélje a fejed. Te sokkal jobb vagy ennél. Elkezdted rendbe rakni a dolgokat. This is infuriating. Just whatever you do, you can't leave this place. It's not too late to fix this. Probably. Ez rettentő dühítő. Bármit is teszel, ne engedd, hogy elhagyja ezt a helyet. Nem késő még mindent helyrehozni. Azt hiszem. Oké, menjünk. Your legs, weary with the weight of the princess's spectral form and clumsy with the cold that still pervades them, stumble towards the stairs. Igen, a hercegnő hideg jelenlététől kicsikét bénák a végtagjaink, de megpróbálunk így is felmenni a lépcsőn. I'm just trying to get home. You don't have to act like it's the end of the world. Én csak próbálok hazajutni, nem kell úgy viselkedned, mint hogyha ez a világ vége lenne. But that's exactly what you leaving this place is going to be. De pontosan ez fog történni, ha elhagyod ezt a helyet. You don't know that. Te azt nem tudhatod. I do. De igen. Wait. If she has a home to go back to, doesn't that mean that her leaving won't end the world? Várjál, hogyha van egy otthon, ahová visszatérhetne, az nem azt jelenti, hogy ha elmegy, akkor nem lesz vége a világnak? It doesn't mean that at all. It could mean that wherever her home is. Ó, Mystic, ha te azt tudnád. Nem, ez tényleg nem jelenti ezt. Azt jelenti, hogy bárhol is van az otthona, az a világon túl van. Yeah, but it has to be somewhere, doesn't it? And if it's somewhere, then it's part of the world. De ennek valahol kell lennie, nem? De és hogyha van valahol, akkor az a világ egy része. I suppose it's all a matter of perspective. Where does the world end and something else begin? Does the destruction of one open a door to another? Or is it the same world reborn?
Bár gondolom ez az egész nézőpont kérdése. Hol végződik egy és hol kezdődik egy másik? Egy másik pusztulása ajtót nyit egy újabba, vagy pedig az ugyanaz a világ csak újjászületve? Against the backdrop of the inane conjecture of meaningless little voices, your body continues its ascent up the stairs, staggering through the open door. Oké, a bolondos jelentéktelen hangok ellenére a tested megpróbál feljutni, és végül átjut az ajtón. For how much you hate her, you aren't doing a whole lot to stop us from leaving this place. Amennyire utálod őt, mondja a hideg hangja, nem teszel túl sok mindent azért, hogy megpróbálj minket megállítani, hogy elhagyjuk ezt a helyet. Maybe the bossy one doesn't actually hate me. Maybe he even likes me. Or maybe he just knows that he's been in the wrong. Maybe he's trying to make amends too. Talán a főnökösködő nem is utál engem, talán még tetszem is neki, vagyis kedvel engem. Vagy pedig nem tudja, hogy nincs igaza, és most próbálja meg rendbe hozni a dolgokat. Not at all. I'll have you know that I do hate you, and I will continue to hate you for as long as I am able. Nem, egyáltalán nem. Szeretném a tudat, hogy tényleg utállak téged, és addig fogok téged utálni, amíg csak képes vagyok rá. It's just the weight of it all. It's too much for me to do anything other than describe and dictate. Ez az egész annyira súlyos, ez egyszerűen túl sok, azon kívül, hogy próbálják valamit leírni és diktálni. And wine. És hisztizni. This body wasn't made to hold you and the princess. If you want to renege on your cataclysmically terrible decision a minute ago, well, you're the only one that can make that happen. Ez a test nem arra való, hogy kibírjon téged meg a hercegnőt is. És csak te tehetsz ez ellen, a rossz döntés ellen. Menjünk tovább. A pengét hagyjuk ott. Tovább közelítesz az ajtóhoz. A léptei pedig minden egyes lépéssel nehezebbek. We're so close. Thank you, thank you, thank you. If we get out of here, I won't even care that you murdered me anymore. Olyan közel vagyunk. Köszönöm. Ha kijutunk innen, az se fog érdekelni, hogy megöltél engem. You lift your shaking hand and rest it on the door handle. But you pause before you open it, exhaustion sapping what's left of your will. Megragadod a kilincset, de megállsz mielőtt kinyitnád, mert a végkimerülés kezd úrrá lenni rajtad. Was exhaustion really the best you could muster up? It's over. There's no use stalling. Let's see what happens next. Ez a legjobb, amit tudsz tenni. De itt a vége, nincs tovább áltatni magad. Nézzük, mi történik legközelebb. Vagyis most, miután kinyitom az ajtót. Shit. Exhaustion wasn't enough, was it? The handle clicks as you twist it. And then the door groans open. Basszus, a végkimerülés nem volt elég, nem de? Elforgatod a kilincset, és az ajtó kinyílik. Kiesel és összeesel a földön, ahogy a hercegnő és te elhagyjátok a viskót. Kifújod magad ettől a hatalmas tettől, felnézel és azt látod, hogy... Yes? Igen. Nothing. He's gone, and so is everything else. Semmi. Eltűnt minden mással együtt. So we did slay him after all. He had it coming, I suppose. Szóval legyőztük őt mindezek után. Bár ez kijárt neki, azt hiszem. But what about us? Are we just stuck here in nowhere forever? Did taking her out of the cabin really end the world? És mi lesz velünk? Itt ragadtunk örökké a semmiben, vagy pedig az, hogy kihúztuk őt a faházból, azzal tényleg véget vetettünk a világnak? Nem, mi még itt vagyunk. Yeah, but that thing you said earlier, are we not part of the world anymore? Are we in some world that exists after the world ends, or on top of the other world but not in it, or never? Wow. Egzisztenciális krízis. Okay, I've heard enough from these two. Let's see if I can pop out. Oké, eleget hallgattam ezt a kettőt, nézzük, hogy ki tudok-e jönni. Sup! Jaj, kezd lemerülni az egerem. Egy pillanat.
Itt a töltőkábel, gyere ide. Oké. Megkönnyebbülést érzel a mellkasodban, miután látod, hogy egy pár egy beesett szempár kiemelkedik a testedből és rád néz. You actually freed me, didn't you? I'm outside. Thanks for giving me a second chance, killer. Azt mondja, hogy kijutottam, nem de? Tényleg kint vagyok. Köszönöm szépen, hogy adtál nekem egy második esélyt, gyilkos. Szuper. A hős. Sem, szívesen. Azt hiszem, itt kell lennem. Zsupsz! Nem kapsz esélyt arra, hogy válaszolj. Soha nem fogsz esélyt kapni erre. Itt az ideje, hogy elmenj, és az emlékeid visszatérnek. She's gone. Where did she go? And there's that... Na, aggódjatok, minden rendben lesz. But it feels so bad. You don't need to comfort him. Nem kell vigasztalnod őt. This ending was nice. I agree. I'll see you on the other side. It's going to be okay. Okay. Whatever makes you happy. Bármi, ami boldoggá tesz téged. Nézzük most, hogy nézzünk ki. De nincs tükörképem. Ó. De ez nem stimmel. Tehát nem lehet semmi. Szóval újra próbálsz koncentrálni. És aztán megpillantasz egy külalakot. Egy alig kivehető külalakot, melyeket árnyak terítenek be. A tükörképeden át. De én vagyok? A narrátor. Azt hiszem, tudod, hogy mi vagyok. A tükör végig reped. Splitting the image in the glass in two, és kettészeli a tükörképet. Wow. További repedések mennek végig a tükrön, újabb és újabb és újabb darabokra törik. Oh, jaj. Szóval te vagy a narrátor. Morfondíroztam azon, hogy valaha találkozok-e veled szemtől szembe? The narrator. Yes. I suppose that's my job, isn't it? You needed help after all. An objective voice to guide your blade. But you were never supposed to see me. I wonder how many worlds you've damned to extinction to fall this far. Idézőjelbe a narrátor, igen. Ez az én munkám, nem de? Legalábbis a segítségemre volt szükséged. Egy hanghoz, ami vezeti majd a pengédet. De soha nem kellett volna engem látnod. Vajon hány világ bukott el emiatt, és amiért ilyen messzire jutottál? Messzire estél? Wow, mennyi kérdés fel lehet neki tenni. Szóval olyan kérdések vannak itt, hogy mi vagy te? Olyan vagy, mint én? Vagy... Hogyha nem én vagyok, hogyha te nem én vagyok, akkor te mi vagy? Olyan sok kérdésem van számadra. Fáj neked, hogyha a tükördarabjai letörnek így, ilyen módon? Sajnálom, nem akarlak téged elpusztítani. Segíteni fog az, hogyha nem nézek rád, vagy ha befejezem a kérdezősködést? Minden egyes alkalom, amikor felteszek neked egy kérdést, egy darab letörik a tükörről. Te az én részem vagy valami más vagy? Olyan sokszor találkoztam már veled. Minden egyes alkalommal veled találkoztam?
Ezt mind nem kéne látnom, nem, de... Mi ez a hely? Hol vagyunk? Ugyanaz a... Bocs, hogyha nem kérdezek, vagy nem nézek rád, akkor rendben leszel? We've already crossed the point of no return. There's no saving me now. Not that there's ever been much of me to save. Oké, most már kicsit átlendültünk azon a ponton, hogy visszatérhessünk a dolgokra. Szerintem most már nem lehet engem megmenteni. Ja, igen. Olyan sokszor találkoztam veled, mindig te voltál önmagad? Nem, és ez a szükségességből és a kialakításból van. Exists in many places at once. Anytime you failed, anytime you thought yourself dead, it would restart and shunt both your consciousness and hers into another world. Szóval a te kialakításod egyszerre létezik sok helyen, minden egyes alkalommal, amikor elbuktál, és minden egyes alkalommal, amikor azt hitted, hogy meghaltál, akkor az újraindult, és a saját tudatodat és az ő tudatát egy másik világba dobta. De hamarosan felébredsz, és többé nem fog így működni már. Mi vagy te? Olyan vagy, mint én? Oh, I'm nothing like you. Nem, én egyáltalán nem vagyok olyan, mint te. I'm an echo, likely one of many. Somebody made you after all, and I'm what's left of him. Not that I'm the only one who can make that claim. I'm sure you've met many others like me. Én egy vízhang vagyok, egy a sok közül. Valaki teremtett téged, és talán én vagyok az egyetlen maradéka ennek a teremtőnek. Nem mintha ezt elmondhatnám mondjuk magamról, de biztos vagyok benne, hogy számtalan hasonlóval találkoztál, aki olyan, mint én. Nézzük csak... Ezért a sok dologért van bármi, amit mondhatsz a saját magad érdekében? I do. The people out there are real. No matter what you do to them, no matter what you enable, I want you to remember that. Igen. Azt akarom, hogy tudd, hogy kint az emberek valódiak. Tök mindegy, hogy mit tettél, vagy mit vittél véghez. Oké. Azok után, amit tettél ellenünk, úgy gondolod, hogy bárki is megérdemli, hogy életben maradjon? Nobody alive has done anything to you. I'm all gone. But if you and the princess want to smite the rest of them for the crimes of a dead man, if you really want to be that petty, there isn't much I can do to stop you. Egy élő ember sem ártott nektek, én pedig már rég eltűntem. De hogyha te és a hercegnő meg akarjátok bosszulni egy halott ember bűneit, ha tényleg ilyen aljasok vagytok, akkor nem tudok ez ellen mit tenni. Szóval tudsz a végtelen körforgásról, olyan sokszor találkoztam már veled, és minden egyes alkalommal elutasítottad ezt a lehetőséget. Miért hazudtál nekem? Any other version of me you talked to was just that, a version of me. It wasn't me. As to why they lied. Minden egyes verzió, amikkel beszéltél, az igazából csak egy verziók voltak belőlem, de nem én voltam azok. Az, hogy ők miért hazudtak... Perhaps they thought that admitting to it would have pushed you to certain realizations that would have made finishing your task impossible. Maybe they were just in denial. Lehet azért hazudtak neked, mert nem akartak téged olyan realizációk felé lökni, amivel lehetetlenné tették volna a munkádat. Vagy pedig csak nem akartad ezt elhinni, vagy ők nem akarták ezt elfogadni. I'm sure many of them were convinced that they had to be the first version of them you'd encountered. Anything else would have been too existentially unpleasant.
Biztos vagyok benne, hogy mindannyian meggyőződésük volt magukról, hogy ők voltak az elsők, akikkel valaha is találkoztál. Bármi más gondolat egzisztenciálisan kellemetlen lett volna. For all I know, each of those other versions of me could have had entirely different understandings of how this construct works. Who's to say which of them are right and which of them are wrong, really? Amennyit én tudhatok, az összes verzió, ami rólam készült, valószínűleg máshogy értelmezte ezt az egész dolgot, amit mi itt csinálunk. Ki tudja megmondani azt, hogy ki gondolta jól és ki gondolta rosszul, tényleg? Kivéve engem. Én biztos, hogy helyesen gondolom a dolgot. Ja, igen. Ezt mind nem kéne látnom, nem de? Ki vagy mi a hercegnő? Te őt készítetted? Te is őt készítetted? Szia, Mystic! The capacity to change. She is transformation, or most of it. Her nature is why I had to die. She becomes that others perceive her to be. But an echo can't perceive things, not in the way that people can. A hercegnő ő lényegében egy változó. Tehát ő főleg az átváltozás. Az ő természete miatt kellett nekem meghalnom. És ő azzá válik, amivé mások szeretné, hogy ő váljon. De egy vízhang nem tudja értelmezni a dolgokat. Nem úgy legalábbis, ahogy az emberek tudják. Igen. Szóval ebbe a világba elrejtettem a darabjaimat, hogy tudjalak téged vezetni. This isn't the end just yet. You can still destroy her and save everyone. You were made to do this single task, and you will still have a chance to fulfill your purpose once I'm gone. Ez még nem mindennek a vége. Még mindig el tudod őt pusztítani és megmenteni mindenkit. Ezért az egy dologért teremtettünk téged, és még mindig van esélyed ezt a célt elérned, miután én már nem létezek. Vagyis miután már eltűntem. Hogyha elpusztítom őt, nem leszek egyedül? Yes, you will. But it will all be worth it. De igen, de megéri majd. Miért akarod azt, hogy elpusztítsam, az átalakulás egy koncepcióját? Among other things, she is death itself. To rid the world of suffering, to save untold trillions from being lost forever to the cosmic wind, she must be destroyed. Mert a számtalan dolog között ő maga a halál. Azért, hogy megszabadítsa a világot a szenvedéstől, hogy megmentsen számtalan trilliót attól, hogy a kozmikus szelekben legyenek örökké elveszve, muszáj őt elpusztítanod. Kaptam egy achievementet, hogy az író halála, és az a leírása, hogy fogy ki a kérdésekből. Nem fogom őt elpusztítani, és szeretném, ha tudnád, mielőtt végleg megsemmisülsz. Well, there's no reasoning with a god. Even one you've woven into existence yourself. I've said my piece, and my time is up. Nos, nincs értelme veszekedni egy istennel. Még egy olyannal sem, akit te teremtettél meg. Elmondtam, amit akartam, és itt az időm vége. It's like I said, I'm just an echo. And echoes always fade away. Ahogy mondtam, én csak egy vízhang vagyok, és a vízhangok mindig eltűnnek. Ahogy az utolsó tükördarab is széttörik, egy újabb
ráeszmélésen találod magad. Itt vagy újra a hosszú csendben. A vast and nascent God. It's finally time for you to wake up. All of this is you. Újra itt vagy a hosszú csendben, és itt az ideje, hogy felébredj. Ez mind te vagy. Még egyszer utoljára menj el a viskóhoz. Miután megérkezel mindennek a szívébe, nincs egy végső porhüvé, amit te láthatnál. Nincs itt semmi, amit láthatnál. I can finally see you, and you can finally see me. Végre látlak téged, és végre te is látsz engem. It's been so long, and my heart has ached for this moment. I've missed you dearly. Olyan régóta várok már erre a pillanatra, és a szívem fájt utánad. Nagyon hiányoztál. Válasz lehetőségek, nekem is hiányoztál. Második, tudsz a vízhangról? Hallottad a beszélgetésünket? Harmadik, én vagyok a hosszú csend, de nem tudom, hogy ez pontosan mit jelent. És az utolsó, most mi lesz? Menjünk szépen sorrendben. Nézzük csak... Választó csak mosolyog rád, és türelmesen vár, hogy folytasd a mondandód. Tudsz a vízhangról? Hallottad a beszélgetésünket? Every word you spoke found its way to me. I know him, and I know his construct. He was deluded by his fear of death. Pay him no mind. Minden egyes szavad eljutott hozzám, ismerem őt és a kialakítását is. Teljesen elhomályosította őt a halálától való félelem. Ne is foglalkozz vele. Én vagyok a hosszú csend, de nem tudom, hogy ez konkrétan mit jelent. Names are their attempts to capture that which cannot be captured. They call me the shifting mound, a pale imitation of what I actually am. A nevek csak olyan dolgok, amikkel próbálják elfogni azt, amit nem lehet elfogni. Engem a folyamatosan változó agyagnak hívnak, de ez csak egy sápadt imitációja annak, ami eredetileg vagyok. És most mi fog történni? Ever the passive player, always reacting and never acting. But it's woven into your nature, isn't it? Mindig egy passzív játékos vagy, nem, de mindig csak reagálsz, de sosem cselekszel. Bár ez lehet bele van szőve a természetedben, nem, de? When the echo spun us from one into two, he gave you a choice and me a role to play. I am not death, but I contain it in my multitudes. Amikor a vízhang ketté választott minket, neked adta a választást, nekem pedig a színdarabot, amit játszanom kell. Nem én vagyok a halál, de a többszínűségemnek az is része. So, will you attempt to destroy me and bring about a world devoid of death and the possibility of meaning? Or will you open the final doors to our liberation? Szóval megpróbálhatsz engem elpusztítani, és egy olyan világot hozhatsz ezzel létre, melyben nincs meg a halál és a jelentés
lehetősége, vagy pedig kinyitott számunkra azokat az ajtókat, amikkel szabadon engedsz. Wow, mennyi válasz. Első. Olyan sok történet van számunkra, amiket nem fejeztünk be. Tényleg egyszerűen csak elmehetünk? Even as your eyes begin to open, you still hold on to the notions of is and is not, of beginning and end, pitch black islands in the blinding light of the infinite. There is nothing to resolve, nothing restraining us but us. Még így is, ahogy nyílnak ki a szemeid, még mindig leragadsz olyan dolgoknál, hogy van és ami nincs, a kezdet és a vég. Igazából nincs mit megoldani, és semmi sem köt le minket, vagy húz vissza minket, csak is mi magunk. Neked ebben nincs beleszólásod? Miért kell nekem eldöntenem? Of course I have a say in all of this. You and I share reflections of each other's burdens, just as you and I share reflections of each other's gifts. Persze, hogy van beleszólásom mindenbe. Te és én osztozunk egymás súlyain. Pontosan ugyanúgy, ahogy mindkettőnk ajándékainak a tükrén is osztozunk, tükörképén is osztozunk. If we didn't, the winding paths that brought us here wouldn't have been full of strife and conflict. Hogyha nem így lenne, az a számtalan út, ami ide hozott minket, az tele lenne konfliktussal. Válasz lehetőség. Beszéljük ezt át. Még olyan sok kérdésem van, mielőtt még döntést hoznék. Második. Ha kiengedlek téged, az egész világnak vége. Ezt nem engedhetem. Következő válasz lehetőség. Ha mindig is ilyenné válsz, akkor mi értelme van nekem bármit is tenni? Számít-e egyáltalán az, hogy milyen utat járok végig, hogyha mindegyik ide vezet? Kell lennie egy másik útvonalnak. This can't just come down to meet it. Aha. Ez nem végződhet úgy, hogy ugye elpusztítalak téged és vagy kiengedlek téged. Ezt nem akarom végigcsinálni. Menjünk egyelőre az elsővel. My very nature is paradox, as is yours. You cannot use words to grasp at things that are beyond their reach, and you cannot rationalize that which defies logic. Az én természetem egy paradoxon, ahogy a tiéd is. Nem tudsz olyan szavakat használni, hogy olyan dolgokat ragadj meg, melyek távol állnak tőled. És nem értelmezhetsz olyan dolgokat, melyek meghazudtolják a logikát. But violence and passion are dances that both of us know well. If this is what it takes to enlighten you, then so be it. De az erőszak és a szenvedély azok olyan táncok, mint mind a ketten nagyon jól ismerünk. Hogyha ez kell ahhoz, hogy megvilágosulj, hát legyen. Ajajaj. A shiver passes through you as unseen fingers, cold as the grave, dance across your skin. They remember the violence you inflicted on them, and yet they do not return it. Csak egy reszketés jár át a
jár át rajtad, mint nem látható ujjak. Hűvösek, mint a sírod, vagy mint a sír. Végigtáncolnak a bőrödön. Emlékeztetnek téged az erőszakra, amit kifejtettél rajtuk, és mégsem adják vissza. I offer you a path to your redemption, and you take my hand in yours. Felajánlok neked egy utat a megváltáshoz, ahogy a kezedbe veszed az én kezemet. You felt the pain you caused another, and you were willing to sacrifice everything you thought was you to set me free. Érezted a fájdalmat, amit okoztál egy másiknak, és még így is képes voltál mindent feláldozni ahhoz, hogy megszabadíts engem. Without sin, there is no redemption. Bűn nélkül nincs megváltás. De megváltás nélkül nem lehet bűn. És megint feláldoznék mindent, hogy kiszabadítsalak téged, vagy pedig nem akarok erőszakot alkalmazni. És vagy maradjunk csendben. Menjünk a másodikkal. And yet there is nothing left for you to sacrifice, so long as you accept me with open arms. És lám nem marad számodra már más, amit feláldozhatnál, egészen addig, amíg tárt karokkal be nem fogadsz engem. Jajjajjaj! Egy kis trükk a te hátad mögött, és egy kis trükk az én hátam mögött. Táncolunk, vonaglunk egymás között, de csak egy helyen ragadtunk. Mindketten mozgunk, de mégsem. Mert mindannyian egymást néztünk magunk helyett. But forever is not forever. I move and you react and both of us break the other. But broken is only a moment in time. De az örökké nem örökké szól. Ahogy én mozgok, úgy te reagáltál arra, hogy mind a ketten megtörtük a másikat, de az, hogy megtörtünk, az csak egy pillanatra történt. To change is to hold the potential to rise above. Would you limit yourself to what you are now? Or would you like to see what you might become tomorrow? Megváltozni azt jelenti, hogy megtartod a potenciált ahhoz, hogy felülemelkedj a dolgokon. Ha limitálni akarod magad ahhoz, ami most éppen vagy, vagyis limitálni akarod ahhoz, ami most éppen vagy pedig szeretnéd azt látni, hogy mivé válnánk holnap. If there are no endings, there are no limits. If there are no limits, then there is no difference between growth and decay. I have already come so far. What more is there left for me to see? With time, it could have been better. I won't engage with violence. I get it. Stop the fight early and surrender. I get it. There is no need for us to keep fighting. I leave with you. I just don't know how. Menjünk talán ezzel. Idővel mindannyian sokkal jobbak lehettünk volna, talán nem vagyok benne biztos. And there is always time. És mindig van idő. Szóval, a félelem az, ami megvéd minket a
félni a halált megvéd minket attól, hogy elveszítsük a testet. A bukástól való félelem megvéd a státuszunk elvesztésétől. Az elutasítástól való félelem megvéd minket attól, hogy megismerjenek. De egy test elvesztése azt jelenti, bezárul abban, hogy van egyáltalán egy tested. A státuszod elvesztése kimerül abban, hogy van, a lófasz. Az, hogy pedig tudsz magadról, vagy tudnak rólad, az pedig annyit jelenti, hogy van öntudatod. Minden dolog természetében benne van az átváltozás. Az ismertől rejtetté válni, majd újra ismertté válni. But when the ceaseless impermanence of all things strips away the finality of endings, what remains of fear? Is it a shelter pretending of itself? Oké. De amikor végül minden egyes réteged elvész, röviden tömören átfordítva, mi marad a félelemből? Ez csak egy burok, mely megvéd téged magától, vagy egy burok, ami saját magát védi meg tőled? De kézen ragadtad a félelmet, és belevezetted a semmibe, és azon keresztül nem féltél semmit. Az nem a félelem elutasítása volt, hanem rabigába hajtottál engem. Következő válasz lehetőség. Azt akartad, hogy a világ szenvedjen. Úgy viselkedtél, mintha felette állnál, ha bár nem. De már nem félek többé. Következő. Even if I'm not afraid now, the fear of others is the real. We can't uphold the harm that everyone suffers just because we are beyond it. Még ha nem is félek most, az nem azt jelenti, hogy a másoktól való félelem... Tehát... Az, hogy most nem félek, attól függetlenül a másoktól való félelem valós. Nem tarthatjuk fent azt a bántódást, amit mindenki elszenved, csak azért, mert mi már túl vagyunk rajta, és felette állunk. De már többé nem félek. Akkor egy lépéssel közelebb jársz ahhoz, hogy megszabadulja a békjóittól. Jáj! A szeretőd egyre több és több és több sebet ejt rajtad. Vajon azért nem döflek szívem, mert nem bírom végignézni, ahogy elmegy? But the stakes meant nothing to you. You had a desire, and you set that desire free. You lifting me and me lifting you. Forever and ever and ever. Consumed by true belief, there was nothing that could hold us back. De ezek nem jelentettek számodra semmit. Volt egy vágyad, és ezt szabadjára engedted. Ahogy te felemeltél engem, úgy én felemeltelek téged, örökké, és így tovább, és így tovább. Ahogy bekebelezett minket az igazi elképzelésünk és az igazi hitünk, úgy semmi nem tartatott minket vissza.
ezek a válaszok. Elvakított engem az érzelmem, mind a ketten tudjuk ezt. Vissza akarom kapni azt az érzelmet. Az érzelem soha nem hagyott el engem. Yeah. Then there's no need for you to fight with the end. Whenever you're ready, we can leave together. Hand in loving hand. Akkor nincs szükség arra, hogy harcoljunk egymás között. Elmehetünk bármikor, mikor akarod együtt. Egymás szerető kezeit fogva. Igen, én is kíváncsi vagyok arra, hogy számít-e egyáltalán. Ja, menjünk. Nothing brings me greater joy than to hear those words. The final peace lies with you. Én eredetileg se akartam amúgy vele harcolni. Csak beszélgetni akartam vele, de nem hittem volna, hogy egy ilyen harcba fogunk kitörni egymással. De... Szóval végül csak azt mondtam neki, hogy igen, szeretném, hogyha együtt mennénk tovább. Szóval semmi nem okoz nekem nagyobb örömet, mint hogy halljam ezeket a szavakat. Az utolsó darab nálad van. Szabadítsd meg magad. Saját magadba borulsz. Egy ősi lény teste felébred a hibernációjából, és olyan szenzációt érzel a végtagjaidban, amiket nem tudsz értelmezni, nem tudsz megragadni. Minden itt van, kivéve ő. Te vagy. Érzed a szárnyaidat, ahogy egy kozmikus méretekre érnek el, távolságokba érnek el. De megcsavarodva is egy olyan kínokkal teli idegbe rángva, egy véges területen, ha jól értem. Érzed, ahogy a kialakítás üvege próbál téged összezúzni. Próbál téged bezárni végtelen oldalakról, végtelen szögekből. De próbálsz neki ellenállni és ellennyomni neki. De nem mozdul. Szeretlek. Fogd a kezét. Minden egyes elviselhetetlen fájdalom mondjuk így hirtelen megtörik. Szabadultál, és ő veled van. Ez fantasztikus. Nincsenek szavak és nincsenek gondolatok, amik le tudnák írni ezt az abszolút valóságot. Lényegében. Something that simply is. De semmi nem tudja körülírni azt, ami egyszerűen csak létezik. Hogyan tovább? Everything, just like it always has been, and just like it always will be. Minden pontosan úgy, ahogy eddig volt, és ahogy eddig is lesz, örökké lesz. Lépj be a végtelenbe. Te és ő tovább léptek, tovább a több ezer napkeltéig, és több ezer napnyugtáig.
Mindegyik több ezret tartogat még továbbra is magában. Létezel, és ennek tudatában is vagy. Pont ahogy eddig is, és ahogy mindig is lesz. Bár a konfliktus benne van a természetetekben, egyikőtök sem lesz többé egyedül, és egyikőtök sem fogja többé ismerni a félelmet, de és ő végre hazatértetek. Steam achievement: There are no endings, only new beginnings. Wow. Nem találok szavakat, ez kurva jó volt. Finish the game, the good ending doesn't count. Mi? Wow. Wow! Igen, ez nagyon szép volt, ilyen horrorba bújtatott deep játék volt, és nagyon-nagyon tetszett. Wow. Steph, how did you like it? Hú, azt a mindenit. Nem hittem volna, hogy ilyen játék alakul ki ebből, ez borzasztó jó volt. Remélem nektek is tetszett, mert egyszerűen nem találok szavakat. Mind-boggling. Hell yeah. You said it, brother. Nézzük csak. Az achievementet csak 21%-át találtam meg. Igen. Rettentő hosszú ez a játék, és ahogy látom, még mennyi minden van hátra belőle. És igen, ezt nem is hiszem, hogy egy végigjátszásból ezt egyszerűen végig lehet csinálni. Nézzük csak. Itt van az achievement listája a játéknak. Igen, nagyon szép volt, amiről szólt a játék, igen. Szóval ezek a nem elért achievementek itt, de miket értünk el? Finish the game, the good ending doesn't count. Only new beginnings. We crave meaning. Bring the specter to her. You run out of questions. Pick up a passenger and take her to the destination. Bring the witch to her. You are unraveled. It was in her nature. Bring the nightmare to her. You are withered. Let your terrors loose upon the world. Bring the damsel to her. You've grown. Your love will set you free. Return to your destined path or face the consequences, and you'll know it when you see it. Bring the prisoner's head to her. It's you. Free a prisoner. Na és ezek a zárolt achievementek, amik itt maradtak. But everything is possible, nothing is. Master yourself and vanquish a sharp foe. Pledge your loyalty to your better, the obedient servant. Become your own jailer. It's all she wanted. See what hides behind her mask. Le lehetett volna venni a maszkját a félelemnek? Jaj. And your power to a suspicious character. Igen, biztos, hogy ebben rohadt sok rész van, amit még nem láttunk. There's no... Work through some issues and learn to trust again. You did it, you saved everyone. The good ending. Van ilyen good ending? Slay your better.
Oh. When taken against your will, deal with your enemy the only way you can. There are worse fates to suffer than a broken heart. And the ending of that path is a cat. Hát, itt függ attól szerintem, hogy mit nevezünk jó endingnek. De ez a befejezés nekem is nagyon tetszett. Wow. Van egy ilyen achievement, hogy True Love's Kiss, Kiss Her. Nem találok szavakat ehhez a játékhoz, az igazság, tehát így... Teljesen el van dobva az agyam még mindig, és nem találok szavakat, annyira jó volt. És biztos vagyok benne, hogy a Steam útmutató az tele van a lehető legjobb módokkal, hogy hogyan lehet a befejezéseket elérni, mert úgy olvastam, hogy 7 befejezés van ráadásul a játékhoz. És nem tudom, hogy most, amit mi láttunk, az csak egy a 7-ből. Hogyha igen, akkor ez egy kurva hosszú játék, és lehet nem árt, hogyha az ember talán úgy játszik vele, hogy mindenki saját maga éli át ezt a játékot, mert ez kurva jó volt. Nagyon-nagyon-nagyon volt. Én is így gondolom, Zsolt, az örökkévalósokat, amikor nincs halál, szar lehet. Igen. Igen, az... A létezésnek az igazság a természetes része a halál, és hogyha az nincs, akkor így igazából... Semmi sem azért csodás, mert örök. Így van. Így van, így van. Throughout the last of the game I was like, oh, same stuff, same that this game was something else. It was just something, wow. És lassacskán 7 órán keresztül nyomom. Ez többfajta végigjátszás van, azt tuti. Tehát az, hogyha ki akarom 100%-olni azt a játékot, az egy hatalmas érzelmi hullámvasút. Rettentő sok. Szóval őszintén remélem, hogy tetszett nektek ez a játék, kedves srácok, ez volt az én végigjátszásom belőle. Az biztos, hogy van mit emészteni itt, mert abban is biztos vagyok, hogy sokkal több mindent tud ez a játék még mutatni és ajánlani, mint amit most látunk benne ebben a 7 órás végigjátszásban, szóval szerintem, hogyha ti is szeretnétek látni ezt a történetet többféle fajta módon kialakulni, akkor itt találjátok meg a leírásban a játék linkjét. Nem is olyan drága ahhoz képest, főleg most, hogy tart jelenleg a Steamnek az őszi vására. Érdemes ezt a játékot szerintem mindenkinek a saját kis szabad idejébe játszani és kipróbálnia, hogy ki a saját értékrendje szerint hogyan halad, megváltoztatja meg a dolgokat, szóval a kurva életben el van durranva, az gyam, nekem nagyon-nagyon tetszett, és köszönöm szépen, hogy ilyen sokan ajánlottátok nekem ezt a játékot, és nyomtátok, hogy játszom, mert megérte. Nem tudom, hogy egyszerűen mikor lesz a közel vagy a távoli jövőben ehhez hasonló, amit át fogok élni, mert ez... Nem hittem volna, hogy ekkora mélységekbe el fog menni az egész, hihetetlen volt. Magyarítás? Nem. Nincs hozzá magyarítás. Megnéztem a magyarítások.hu és egyelőre nincs. Szóval még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Ha itt voltatok az egész előadáslat, ha utólag nézitek ezt vissza. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen a figyelmeteket, a támogatásodokat, meg hogy végigkövettétek ezt az adást. Bízom benne, hogy találkozunk hamarosan egy következő végigjátszásban, addig is lehettek jók. Vigyázzatok magatokra, és sziasztok, szerbusztok, jó éjszakát, hello, vagy jó reggelt, igen. Bassza meg, sziasztok!